Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Hello everyone. If you don't speak Hungarian, please put on your headsets and turn to channel 1. Yeah, if you want to hear this in Hungarian, please turn to channel 1. Did I say that to you guys? Channel 1. I said 2. No, 1 is Hungarian, 2 is English. No. Then you have to turn to channel 2. If you want to hear this in English, please turn to channel 2. Sorry. Szóval mindenkit szeretettel köszöntünk. Ez egy kétnyelvű konferencia, úgyhogy már most is mondom, hogy én most magyarul fogok beszélni, de majd, hogyha valaki angolul beszél, akkor a magyar nyelvű szövegeket mindig az 1-es csatornán lehet majd hallani ezeken a füleseken. De ezt majd még el fogom egy párszor mondani. És kérek visszajelzést, hogy minden rendben van-e, és lehet-e hallani. Szóval engem Udvarhelyi Tessának hívnak, én vagyok ennek a konferenciának most itt a házigazdája, és egyébként a közéletiskolája egyik alapítója vagyok. Nagyon örülünk, hogy ilyen sokan eljöttetek, és hogyha nem baj, akkor én mostantól tegeződésre fogok átváltani. Ez a közéletiskolájás képzéseken mindig így szokott lenni, és hát ez olyan, mintha egy nagy képzésen lennénk, úgyhogy folytatom ezt a hagyományt. És egy pár ilyen szervezési, meg technikai dolgot mondanék el, mielőtt belevágunk a Közös hatalmunk konferenciába. Egyrészt, hogyha a programra kíváncsi valaki, akkor azt a közéletiskolája.hu oldalon meg lehet nézni, vagy pedig a közéletiskolája Facebook oldalán, de fent a regisztrációnál kinyomtatva is azt hiszem, hogy osztottunk programot, illetve oda is ki van vetítve, szóval nem lehet nem észrevenni. Ezt a konferenciát a közéletiskolája szervezi, és a támogatást hozzá a Faith in Action nevű szervezet adja, és ezen kívül még fontos elmondani, hogy a konferencia fővédnöke Karácsony Gergely főpolgármester, aki majd délután fog is idejönni egy beszélgetésre. Fönt a regisztrációnál lehet kapni közéletiskolájás kiadványokat, könyveket, illetve információt lehet kapni a tevékenységünkről, képzéseinkről. Köszönjük, hogyha támogattok minket azzal, hogy vásároltok könyveket, ez a munkánkat nagyon nagyban segíti. Ami még fontos, hogy a segítők, akik a szervezők, ők egy ilyen egyenpólóban vannak, ami nagyon szép kék, és van rajta egy nagyon szép közéletiskolájás logó, szóval, hogyha segítségre van szükségetek, akkor őket keressétek nyugodtan, ők mindenre fognak tudni válaszolni. Ami még fontos, hogy minden beszélgetésnek a nagyobb része az itt a színpadon fog folyni, de az utolsó 15 perc az mindig a közönség kérdéseké lesz, úgyhogy nektek is lesz lehetőségetek hozzászólni, kérdezni, véleményt mondani. Ezen kívül még fontos, hogy a Facebookon is megy egy élő közvetítés, a YouTube-on és a Facebookon is megy élő közvetítés, úgyhogy akik az élő közvetítést követik, őket is szeretettel köszöntjük, bár fogalmam sincs hol a kamera, de nagyon örülünk nektek is, és hogyha bármi problémát érzékeltek a hanggal vagy a közvetítéssel, akkor arra kérjük, hogy kommenteljetek a Facebook eseményhez, és akkor tudunk róla, és megpróbáljuk ezt orvosolni. És akkor áttérnék a tolmácsolásra, tehát mivel ez egy nemzetközi konferencia, és itt vagyunk Magyarországon, ezért az alapszabály, hogy mindenki azon a nyelven beszél, amin kényelmesnek érzi. Alapvetően angol és magyar tolmácsolásunk van, úgyhogy arra kérünk mindenkit, hogy ezen a két nyelven próbáljon meg megnyilvánulni. Bármelyiken meg lehet, és senki ne izguljon, vagy szóval, hogy nem kínos, hogyha tolmácsgépet kell használni, azért vannak itt a tolmácsok, hogy mindenkinek segítsenek. A tolmácsgépeket bármikor át lehet venni, és le lehet adni fönt a regisztrációnál. Az fontos, hogy ne hagyjátok itt a személyiteket, amit leadtatok cserébe a fülesért, úgyhogy ne sétáljatok ki a fülessel, mert akkor egyrészt ne vigyétek el a füleseket, másrészt meg akkor nem lesz nálatok a személyitek. Szóval mielőtt elhagyjátok az épületet, mindenképpen adjátok le a fülest, és kérjétek vissza a személyit. Ide van nekem írva, hogy hogyan működik ez a füles, de én sajnos nem tudom, mert nem próbáltam ki, de hogy mondjam el, hogy hogyan működik, úgyhogy nagyon remélem, hogy mindenki kitalálta, hogy hogyan működik. És akkor még egyszer elmondom, hogy a magyar nyelvű szövegeket az 1-es csatornán, az angol nyelvű szövegeket a 2-es csatornán lehet hallgatni, nem kell váltogatni, tehát hogy a tolmácsok váltogatják, úgyhogy ha valaki eredetileg tehát, ha valaki a magyarra állítja, akkor bármilyen nyelven is beszélünk itt, ő mindig a magyar nyelvű szöveget fogja hallani.
És akkor még annyi, hogy aki online követi az eseményt, ők viszont csak az eredeti hangot hallják, tehát ott nincs tolmácsolás, úgyhogy amikor kevert nyelven beszélünk itt a színpadon, ami most is például elő fog fordulni, akkor ők mindig azt a nyelvet fogják hallani, amin mi beszélünk. Akkor még ilyen, igen, nagyon fontos kérés, hogy kávét ne hozzatok be ebbe a terembe, vagy ha behoztok, azt csak tetős pohárral tegyétek. Ezt megköszönjük, hogyha erre figyeltek. Ami még fontos, hogy a mosdó az itt van hátul, egy picit sétálni kell, tehát hogy itt lent is van, illetve a regisztráción, tehát a földszintnek az emeletén a büfénél van. És arra is kérünk mindenkit, hogyha valaki véletlenül nem regisztrált, akkor tegye meg, hogy lássuk, hogy hányan vagyunk, illetve hogyha valaki kért szállást, vagy utazási támogatást tőlünk, akkor azt szintén a regisztrációnál tudja elintézni, úgyhogy ha ezt még nem tette, akkor kérjük, hogy majd a szünetben menjetek föl, és ezt intézzétek el. És akkor ezek voltak az ilyen technikai részei ennek a bevezetőnek, és akkor még egyszer mindenkit szeretettel köszöntünk, és most átavanzsálok moderátorrá, mert az első beszélgetést azt én moderálom, és ennek az első beszélgetésnek a témája az, hogy hogyan történik a rendszerváltás, és hogy mi a civil szerveződések és társadalmi mozgalmak szerepe a különböző rendszerváltásokban. Itt különböző példákat fogunk hallani, hogy mit is jelent az, hogy rendszerváltás. És 3 vendégünk van itt, mellettem ül Sebály Bernadett, aki a CEU Demokrácia Intézetének kutatója. Köszi, hogy itt vagy. Ő mellette ül Grigori Frolov, aki a Free Russia Foundation, tehát a Szabad Oroszország Alapítvány alelnöke, és Alex Gomez, aki pedig a Living United for Change in Arizona, egy arizonai Egyesült Államok beli szervezetnek a társ ügyvezető igazgatója, és majd ők még sokkal részletesebben el fogják mondani, hogy mivel foglalkoznak, mert hogy az első kérdésem hozzájuk az, bocsánat, át kell raknom egy másik papírt. Szóval, hogy arra kértem őket, hogy az első részében ennek a beszélgetésnek egy kicsit mutassák be azt a szervezetet, meg azt a munkát, amit ők végeznek, és arra kérlek titeket, hogy mondjátok el, hogy ez a munka hogyan kapcsolódik az autoriter rendszerek, vagy tekintélyelvű rendszereknek a lebontásához, megváltoztatásához. Úgyhogy ha oké, akkor a Bettivel kezdenénk. Így hallotok? Okay, so I'm Hungarian, but I decided to speak in English because I think it's important that we can interact in the panel. So I hope that's okay for everyone. I am a community organizer and an educator, and I'm doing my PhD at the Central European University in public policy. And the formative experience that made me political was the effort that I joined in 2009 to build a poor people's organization, a poor people's housing organization in Hungary. That organization, called the Cities for All, was an organization of homeless people, people living in housing insecurity, and people like me, allies who were not directly impacted by housing insecurity. And we together were fighting for the right to housing and more affordable housing in Hungary. And this organization was the catalyst of the Hungarian housing movement for almost a decade. And I was part of the effort for 8 years, and during those 8 years, I learned how to organize. And during those 8 years, I also learned that marginalized groups have a specific role in replacing autocratization, and that it's not enough to take down authoritarian regimes and returning to a status quo. It's very important that we go beyond that status quo, and in this project to reclaim democracy, we assign a central role to the equal distribution of rights, resources, and participation.
And drawing on this organizing experience, I played a leadership role through the Civil College Foundation to build and promote the practice of organizing in Hungary, which is a social change approach to bring ordinary people into politics and building grassroots power. And during those years, I had a first-hand experience of the dilemma that a lot of, I'm sure that a lot of activists and organizers who work in an authoritarian context encounter, the dilemma whether it is enough to fight for issues, it is enough to fight an authoritarian regime through policy change, and when does the point come when we should fight against the regime and run an explicitly anti-regime campaign. In the middle of this work, the Orbán regime became more and more repressive through smear campaigns and legal means against civic organizations which were critical of their policies. And it culminated in a legislation in 2017 which stigmatized NGOs and which constrained their room of maneuver, their work in Hungary. And this anti-NGO legislation was akin to the Russian anti-NGO legislation. And I was a coordinator in 2017 of a broad-based coalition called Civilizáció, which was fighting against this anti-NGO legislation, which was eventually redrawn a few years later. And this experience inspired me to work on shifting the culture of how civic organizations relate to elections, and thinking about how civic organizations could relate more strategically to the electoral moment. And I was designing and leading training together with the School of Public Life on how to relate to elections more strategically. And then I started my PhD, and my field of research is the policy impact of social movements, and I'm interested in how different movement strategies complement each other in a movement infrastructure, and how that can potentially increase the impact of social movements. And through the CEU Democracy Institute, I participate in a social democracy project, which together with the School of Public Life provides a tool for movement activists to construct a narrative of their social movement history. So this is what I bring to this debate, an organizer and a researcher mindset. Hi everyone, my name is Greg Frolov and I represent the, I think it is, yeah? Yeah, good. And I represent the Free Russia Foundation. That's an institution which was founded in 2014 outside of the Russia by the group of exiled Russians, as in 2014 the first iteration of Russian-Ukrainian war began. And it was a moment when a lot of people was forced to flee. When I say a lot of people, we thought then that it was a lot of people, like because amount of people who fled Russia after the beginning of the full-scale invasion is now counted from 1 to 2 million, and a lot of this includes the key journalists, the key political and civic activists, and people who actually was trying to build the civil society that, I don't know, dozen years before 2022. Free Russia does a couple of things, but the key of them are
first of all, helping people to flee and then adapt to the new reality where they are, meaning assisting in transitional models and overcoming the issues of relocation fast, so people can continue do investigating journalism, continue do human rights work, continue outreaching their messages to their constituencies back in Russia while they're already in Georgia, in Germany, in Estonia, wherever else, as that's unfortunately how the Russian civil society operates right now. The second thing is we play as a think-do organization, meaning we produce a lot of analytics and we advocate for sanctions. I'm merging these two things because they are very close to each other. On one side, we advocating for effective sanctions, and we are writing the roadmaps for which we're happy to share with the Western states on how to hit on the Putin regime more effective. But then on another side, we also monitor and analyze what's happening after that, how the economy goes after that, or whether those sanctions actually working or being effective. One of the reports we recently published was a report based on the data of import of the different goods to Russia, which we've been monitoring for a while. So we was analyzing which states are continuing to, or through which state borders Russia continuing to receive, for example, elements on which they built a new missiles or drones or everything else they use for continuing the war. And this is a big part of our work, be a voice of the democratic Russians abroad, so the sanctions and the actions of other states against the current Putin regime would be more effective. The third thing we do is missions on accountability for the war criminals, as unfortunately right now we are fighting not just against a dictatorship or authoritarian state or the human rights abusers. Our enemy right now are the war criminals, which started the first and largest genocidal war in Europe in many years, and they act in the same way inside of the country as people who are continuing to fight against the regime inside of the country and against the war right now are at risk not to be put in jail for 30 days, but under risk to be put in jail for 10 years, 25 years, as one of my former colleagues, Vladimir Karamurza, who is right now serving a 25 years long sentence in jail for his anti-war position and affiliation with an undesirable organization. Yeah, we are undesirable organization, Russia, hello. And so we are monitoring the war crimes. We are communicating with institutions like ICC and UN bodies which are covering the war crimes and abuse of human rights, and we trying to catch as much of information as we can, so the people who right now represent the current Russian regime could be accountable after they fail, or once they could be catched somewhere around the world, so they won't be able to to travel freely, for example. Those are the three things. The second and the third are about working with complicated issues and the states and institutions. The first one is about people and about how we can provide services for those who are active, for those who are brave, who are continuing their work in any situation of risk or different kind of personal situations when they have to run from country to country every time. For those people, we currently organized 5 resource centers in different places, in Georgia, in Estonia, and Lithuania, in Germany, and soon we're going to have one on Balkans, where we provide working space, studios to broadcast, different kind of legal and psychological services, so people can stay calm and continue their operations. We provide fellowships, capacity building programs, acceleration programs, so the people who already know how
to work and who already have a constituency inside of the country and the regions, they just, can continue operating. And for those who are just joining the movement, who need skills, who need techniques, who need a startup funding, for those we provide what they need. Köszönöm. Akkor most Kelet-Európa után átmegyünk egy másik kontinensre, úgyhogy nézzük meg, hogy Alex mivel foglalkozik, és ez hogyan kapcsolódik a rendszerváltásokhoz. Why isn't Arizonan here? I'm so honored to be here with you all. We've had the pleasure of, meeting with community activists, also with your mayors, and it's been really incredible to see the parallels. Many of your struggles are very similar to the struggles that we're fighting back home. And so what brought me into the work is actually my father was undocumented. And we lived in California when the government in California began to target undocumented communities. And so there were raids in the workplace. And so my father decided that rather than get detained and deported, sent back to Mexico, that we were going to leave. And so we came to Arizona thinking that everything was going to get better, that we were going to have the American dream that my parents, really had fought for. And what we quickly realized is that bad policymakers, you can't run from them. You have to stay and fight. And so in Arizona's context, what is very clear to us now is that we had Trump before Trump came into office. Arizona was a testing ground for a Trump to be able to take office. So they began to test the rhetoric. They began to test the policies and how to target communities that were at the margins that did not have political influence. And so the story of Arizona, and that's where my story started, and my fight started with a sheriff that was our Trump before Trump was elected into office. But he was sort of the test pilot to create a Trump moment in 2016 in the United States. And so really Arizona's story begins in 1848 when the Mexican-American War ended. There were Mexican-American communities and immigrants that were stripped of their land, that were stripped of their titles, that were stripped of their deeds. And now you have communities that once owned land, that owned homes, that are now without status and have no political or economic influence. So you begin to see that the system and all of these terrible politicians were creating a underclass and marginalizing communities that were not white men. So if you fast forward to the Great Depression, what then starts to happen is that the Mexican-American community further begins to get scapegoated. And so in the Arizona context, the Mexican community begins to be blamed for the job loss. They're taking our jobs, they're stealing our resources, much like a lot of the conversation that we've heard here, right? It becomes the dehumanizing of people that then allows for these regimes to begin to chip away at their humanity and take hold. So in 2004, Sheriff Arpaio is elected into office. And when that happens, he is touted as the toughest sheriff in America. And so he makes it a point and his mission
to go and hunt immigrants. And so we begin to see the same things that were happening, the things that my family left in California, which were workplace raids. If you were crossing the street or you were driving in a car, often there were sheriffs there waiting, and they were ready to ask you for your papers. And if you weren't a citizen, they would take you, detain you, and then deport you. So many families, you know, were waiting for their loved ones to get home, and the parents never made it. And so now you have 14-year-olds, 15-year-olds that are raising their baby siblings because the parents were deported. So what then myself and a group of other young leaders, at the time I was young, I'm not so young anymore, we begin to actually do protests. We begin doing direct action to expose what Sheriff Arpaio was doing at the time. And what then happens is the right digs in more, and they ran a governor for office that within the first few months of her getting elected, she passes what is called SB 1070, and that is the Show Me Your Papers law. So now it allows not only the sheriff, but it also allows for police to look for people that were driving vehicles that looked like Mexicans would drive that car. Clothing that would make you look like you were a Mexican because it was a silky shirt or you had a Virgin Mary on the back. Any religious sort of Catholic images that would clue police officers to stop those people, detain them, and deport them. And so our movement in Arizona actually started from individual people like you all here that rather than succumb to the fear, decided that we were going to take the risk and we were going to do direct action. That we were going to go to the epicenter of where all of this fear was happening, which was at the Arizona State Capitol, and we were going to stand our ground, so to speak. And we stayed there, we organized, but what we also realized is that those 100 years of oppression of our communities not voting, not participating because no party system actually went to register our communities to vote, to talk to them about getting involved, to vote for candidates, then led to us going and doing that work. So our organization not only emerged out of that fire, because there were no other organizations really, maybe there were 3. Now there's over 50 organizations probably in the state. And we built a coalition that helped us build also political power and civic engagement to register people to vote. And so that in that time we went from SB 1070, the Show Me Your Papers law with a Republican supermajority and a authoritarian Sheriff Arpaio, Jan Brewer, and Russell Pierce, who was the author of SB 1070, to now we have a Democratic governor. This is all 12 years later. We have 2 Democratic senators. One of them is not great. We're working on getting rid of her. And we're 1 vote difference now within our state context. So change is possible, and that's why I'm so excited to be here with you all today. Sorry it took so long. Thank you. And Alex will go into more detail about how that happened. But first now, in the second round of questions, we would... Magyarul, bocsánat. Fontos nekem, hogy most magyarul beszéljek, úgyhogy tényleg fogok erre figyelni. Szóval a kérdésem második köre az arra vonatkozik, hogy a társadalmi mozgalmaknak és civil szerveződéseknek milyen szerepe lehet az autoritár rendszerek lebontásában. Úgyhogy most arra foglak titeket kérni, hogy egy kicsit menjetek a mélyre. És Grigorival kezdeném tőle, hogyha hall engem.
Jó? Szóval, hogy arra kérlek, hogy beszélj nekünk arról, hogy Oroszországban mely szervezetek és hogyan dolgoznak azért, hogy az ország demokratikusan működjön, milyen nehézségekkel néznek szembe, és milyen lehetőségeik vannak. És nyilván azt már hallottuk, hogy ezeknek a szervezetek egy része fizikailag nem Oroszországban van, de hogyha tudsz arról beszélni, hogy Oroszországban belül és azon kívül hogyan és mit csinálnak civil szervezetek, mozgalmak azért, hogy az ország demokratikussá váljon. Thanks for this question, and I think it's really interesting that I am starting this conversation as I am representing basically a failed civil society on this point. But yeah, I think that would be a very different kind of answers, you know, on this question right now and 2 years ago, as the situation changed dramatically, and it started changing dramatically, even not in 2022, but in 2021, when the regime started basically initiated a huge crackdown on the multiple key and national-wide Russian political and civil society movements. Indeed, I think it's important to mention that you know, cleaning up the Russian civic landscape was probably one of the key preparational steps before the full-scale invasion in Ukraine began. And it was an essential step for the regime to you know, to maintain a safe path for beginning of the full-scale invasion. The situation which we have right now is that all the key leaders and key media outlets and most of the people who would be called oppositional or independent opinion makers are currently outside of the country or in jail. It's important not to forget about the second ones, as there was a number of brave people who decided that they won't leave, and that now they're basically communicating with the society from the jail cells, including Alexei Navalny, including Ilya Yashin, including Gorinov, and including a lot of people who actually won't be you know, called opinion makers, but who decided to stay and who right now in the jails all around of the country. And before I'm gonna talk about those who are you know, who are right now outside and what are the tactics for you know, making activities from outside, it's important to mention that there are still people inside of the country, and I think that's more important. Those who are inside of the country are more important, and even they are not able right now to make a national-wide movement or anything like that, because it is really, really easy to get in jail right now, honestly. There are still, last year, there was only, I think, 15 days when no one was in jail because of the public activity in Russian regions. That's basically a number. Doesn't mean that it was like a huge meetings or whatever, but it was different kinds of activities, from single person picketing to setting on fire conscript centers, which is also a way of non-violent activity and would be considered like that right now. And this is thing number one. There are still people inside, and they're important. The second thing is, yes, indeed, a lot of very professional and the key professionals and a lot of institutionalized parts of civil society right now outside of the country and continuing operations. I think we can outline some particular activities which they can do. Number one is anti-propaganda and outreach to the country and to particular constituencies. And this is important. Right now, Russian YouTube generally is a very big phenomena. So there is a huge amount of content produced in Russian language. A lot of people actually rather would watch YouTube than the TV channels. And when I'm saying that, I'm not talking about the youth people. I'm talking about people from very different generations. The difference would be that some people watch political broadcasting and other, I don't know,
culinary content. But still, huge amount of people in Russia are in YouTube. And a lot of key Russian influencers right now basically transformed in the YouTube video bloggers. This includes like key political people, key media outlets which was banned, whose websites was banned in Russia, but YouTube still operates. So they convert, say, content into videos and continue to broadcast. We say right now that this is, like a decentralized independent TV in Russia, which exists through multiple YouTube channels. Right now can outreach up to 30 million of unique users inside of the country, which is like 25% of the general population. That's a lot. That's some of the YouTube TV, some of the YouTube broadcasts are similar in the outreach and popularity to some, key propaganda TV shows broadcasted on the main public TV channels, and this is something important. This is the good news. Those channels are enlarging. They're able to outreach more and more people, and indeed, except for the national-wide YouTube channels, there are also a lot of local influencers, meaning local politicians from one or another town in Russia who was forced to flee and who continued broadcasting from outside to their particular constituency, which in many cases more effective, especially when this broadcast is not about some general information, but about things like how you can escape the army or how you can avoid the mobilization, because people are, generally have more trust in the local representatives and in local people rather than to some national-wide politicians, even it's oppositional politician or whoever else. This is thing number one. Thing number two, there is right now a huge movement or network of the helping organizations, meaning organizations who assist Russians who are trying to escape military service, and there are like hundreds of thousands of people who are continuing to flee the country, mostly not to Europe, as most of them don't have EU visas, but to Kazakhstan, to Georgia, to any other countries, any other visa-free countries. And this is a big issue. A lot of institutions right now are 100% engaged in trying to, basically save as many people as possible from mobilization. Those helping organizations are not only working for the, for assisting the Russians who are fleeing, but also to assisting Ukrainians who are fleeing. As a lot of Ukrainian citizens was forced to go to Russia from the occupied territories. That's a thing we call so basically those people just they only had a choice either to to stay in Mariupol under shelling or be forced to go to Russia. And there is and currently a lot of Russian helping organizations providing assistance to those people to escape Russia and via European borders go back to the country or to the refugee shelters. And this is also a big thing. And I mean, I know that this is maybe something, a topic on which we're going a little bit outside of regime change. But this is how the Russian civil society activity looks like right now. Because we are definitely not on a point where we can say that we are one step away from, from the shift in this regime. We are like such a great movement right now. But we are in a point when we are in a strong defense, and when we have to save, and when we have to save as many people as we can. And a huge part of activities of the Russian civil society or a movement right now are focused on these two key issues. First one, outreach, and second one, saving as many people as possible. And the third one, obviously, as we are, just 30 seconds. And the third thing which we are focusing right now, and this time I'm saying as a movement, obviously
we are talking a lot about people who are outside, is the advocacy, like a Europe-wide advocacy, national-wide advocacy, advocacy on the places where people are localized right now to, to make more effective sanctions, to follow the Russian money, and there are a lot of Russian money in Europe, obviously. A lot of, Russian statesmen always thought that the Russia is a country where they work but not where they live, right? So right now the situation for them changes, and this advocacy and accountability for the people affiliated with the state and for the war criminals is basically a third thing that people outside can do. Yeah, I think I'm gonna also mention one more issue, which is, I believe, important, and which is important in terms of our general conversation together with Arizona colleague. Surprisingly or not surprisingly, the three groups which are the most active right now in Russia on the grassroots level are a woman organization and feminist organization, a youth organization, and organizations of ethnic minorities. As those groups are more, or either, the last who stays or the most affected by the war. And this is something which is important to mention, in generally when we're trying to kind of, analyze how we came to this situation, what are the possible points of growth. As right now the points of growth are the marginalized groups and the groups in the regions. As now they are somehow becoming, a more empowered in this situation, as people who was representing elites, who was even oppositional elites, or who was representing the Moscow, right, the capital people, they was more public, so they has to flee first, right? But those who was in regions, those who was not on the first pages of the journals, they had a little bit more time to regroup and continue operating in Russia, and this is important. And for example, in the Russian context, and I think this context is not only Russian, the state for many years tried to to take as much authority as possible, to steal as much rights from the people and from the regions as possible, and to put people who was in a marginalized situation in even more marginalized situation. So right now, when we're talking about any points of growth and any basement or foundation for regime change or for basically moving forward and pushing back, this is all about empowering the regions, empowering the marginalized groups, and empowering those who was in a disbalance of power for longer than anyone else. And this is, I think, something we need to outline. Köszönöm, és akkor most Alexhez fordulunk, aki már említette, hogy Arizona, hogy ugye ők mondják, bekékült, szóval, hogy egy republikánus államból demokrata állammá vált, és az lenne a kérdésem, hogy ebben a rendszerváltásban, bizonyos értelemben, mi volt a szerepe a társadalmi mozgalmaknak és a civil szerveződéseknek, és hogyan történt ez az egész? One thing that's very similar from the conversations that we've been here in Hungary is that the state, for a very long time, was divesting from our communities. And so that's the working class, working poor, communities of color in particular. And so there's this erosion, and every year the state would take away dollars for housing, for healthcare, for children, for education, and very similar. So on top of already the lack of resources, there's also now a sheriff that is targeting our communities. There is a Governor Jambrewer that was, enacting really racist policies to target specific groups, create fear.
and elevate their political party and the conditions that they wanted to build. And so at that point, our organization was formed, and what became very clear to us is that this was being permitted, that it felt like there was a very real abandoning of people of color, particularly Latinos. At the time in 2010, there were about 400,000 eligible voters from the Latino community, and a small percentage of our communities were being registered to vote or asked to vote, while the state was also making it difficult for our communities to be able to participate in elections. They would send the wrong dates to the Latino community on when election day was. They would send information that did not make sense. So if it was in Spanish, people couldn't even read the information. To the point also where in Arizona you could vote by mail. What we learned very quickly is that also people that were sending in their ballots that had Latino surnames, their ballots were being thrown out. Right, so at every level, there's this systemic sort of oppression of our communities from being able to actually participate. And so our organization felt that it was both important to elevate the crisis, combat the rhetoric of dehumanizing communities of color, but Latino community in particular. Because you had the governor now saying that Mexicans were beheading people at the border, that we were raping people. And so, you know, there was this really big hill to climb around reminding people that we're hardworking, that we're not all of the things that, you know, these racist Republicans are saying. And so we had to change the rhetoric. We also had to build people power. The work actually started with people, and we needed to invite more people in to participate. And so that's when we actually, rather than allow the fear to take hold, what we started to do were house meetings. So we would go and host Know Your Rights at people's homes, and we would actually have to go outside into the yard because people were both so scared and wanted to find out how to fight back that we were, you know, hosting these massive meetings with hundreds of people in backyards. And so then that moment sort of translated also, those invitations came to go fight at the front door of all of these racist politicians. And so that was at the state capitol. And while we were there, we also knew that we, at the same time, had to build political power. So Lucha in this last election knocked on 550,000 doors statewide, because the fight when it initially started during SB 1070 was really concentrated in Phoenix, very similar here to the context here in Budapest. But we had to spread out statewide if we wanted to really make gains in an electoral context. But for us, it was also really important to not make it about politicians, but to have authentic conversations with the real people that we were trying to engage year-round. And so that's really where the organizing continued. So the organizing that started around, you know, the fear, the hate, really started to take hold, and we started having broader conversations. And that's where the mission of our organization actually developed, is that folks were thinking of the attacks. They were challenged by what was happening in immigration, but they also could not put food on the table. They also needed affordable housing. And so for us, we started taking on these fights simultaneously to be able to address the additional concerns, plus to Know Your Rights, to be able to
have people understand how to protect themselves if immigration came knocking on their door, which immigration in our context was the police. And we also formed coalitions with emerging organizations that also wanted to begin to chip away at the challenges that we were having. And so the state for a very long time, for I would say the first 5 years, was in a defensive posture, fighting back all of the rhetoric, which was turning into policy, having to fight this policy, killing it at the state level. And then there was a moment where, with our membership, we used a referendum to be able to change the political context. The referendum really allowed us to begin to organize around wages for 3 years. And then there was a moment where we said, it's time, because everything is getting more expensive. Our members are getting very anxious that we need to do this now. And so all of the conditions were right for us to be able to, at the same time, when nobody thought that Trump was going to get elected into office, we ran a ballot measure to be able to increase the minimum wage. And so that was really when you began to see sort of like this switch in the politics happen in Arizona, where we won at the ballot measure. We got out Arpaio from office, so this racist sheriff is now gone. But Trump gets elected, and the first thing that Trump did when he went into office was he pardoned Arpaio for his crimes in Arizona. So then you begin to see, right, the signals to each other that they're going to have each other's back. And so that really prepared us for what we needed to continue to do, was continue building people power, continue to build base so that we can fuel these campaigns, but also begin to take on bigger and bigger electoral campaigns to begin to take out these people that are systemically oppressing the vote. That same year, we were able to remove Helen Purcell, who was the elections official that was throwing out the ballots, the election ballots, of the ballots that had Latino surnames. And so we elected Adrian Fontes, who then became the county recorder that was now in relationship with us. So then you begin to see sort of this co-governing, which you all have very much so with the mayor from District 8, which is this relationship where you can actually negotiate power, and you can move issues that matter to you to make access to your communities more real and bring real material change. Mindjárt megyek a Bettire, csak még Alex-től kérdezném, hogy ilyen konkrét számokban el tudod mondani, hogy az mit jelent, tehát hogy pontosan mikor és mi történt, mitől lett republikánusból demokrata, tehát hogy csak hogy értsük a helyzetet, tehát mit jelent az, hogy egy állam republikánusból demokratának, meg kiknek a személye változik, és hogyan? It was 12 years in the making, so it was not overnight. We had to really build, organized groups of people in different parts of Arizona. We had to go into the rural communities. We had to stay within the urban corridors, the urban centers. And we had to do civic engagement work, so we had to register people to vote. We had to continue elevating the narrative, combating the rhetoric. One big sort of breakthrough moment also was when we were able to get DACA passed. So that was a protection for undocumented youth in the United States. All of the organizing that was done for that really gave a injection of momentum into the Arizona context, because a lot of these dreamers were also the dreamers that were going out and registering people to vote. Fighting for their parents to be able to have access and no longer be undocumented. And so you have this sort of
long term, we had a very long game. So for us, it was always sort of paying attention to the incremental victories. So we had to, Arpaio became sort of like the bad guy that we were all going after and doing actions around. And we were doing education around him because for all intents and purposes, SB 1070, the Show Me Your Papers law, is still in effect today. And so our communities could still, and are still being stopped and detained and deported. But what, we turned all of that sort of into organizing. And so we'd never, every single year, we're ready for the fights at the legislature. We are going out and knocking on people's doors, talking about the issues that matter to them. So one of the big ones that we did through our organization is we're building a liberatory economy framework, because the economic situation in the United States, I know it's different, but it's very difficult. Inflation is very high, housing is very costly. And so our members keep telling us, right, that they can't really put food on the table, gas is too expensive, housing. And so we're having conversations, getting people involved, and we were actually able to deliver a significant victory in housing. Republicans had decimated the Housing Trust Fund, and now in this past election cycle, we were able to get an injection of $225 million. And so every step of the way, even though we're working toward the long term and doing the voter registration work, doing the direct action, working at the legislature, which is our state government, to enact the policies for our communities, we're also driving smaller victories. So we were able to take out also the author of SB 1070 in 2011. That was another sort of like momentum and galvanizing of our communities around the victories that they can actually bring, because at that point in 2011, nobody thought it was possible to take out Russell Pierce, the author of SB 1070. Everybody was like, he's too powerful, he's too hateful, he'll come after us. And when we started doing voter registration within his district, we had the outcome that we didn't actually think possible, but we hoped. So there's always sort of been a discipline of hope and vision and posturing for the long term and building people power to anchor the future. Köszi, és akkor most Bettyhez fordulunk, aki inkább egy ilyen történeti, vagy ilyen kelet-európai megközelítést fog nekünk adni, és arra kérlek, hogy mondd el nekünk, hogy melyek azok a rendszerváltások a kelet-európai országokban, amik érdekesek lehetnek nekünk amiatt, hogy a mostani Orbán rezsimhez, vagy a nemzeti együttműködés rendszeréhez hasonlóak, viszont ott tudott történni rendszerváltás, és miért? I'm going to relate to what had been said before me. But before that, we talk about the role of the civic organizations here. But I would like to say that that there are a lot of other factors influencing regime change, and the role of civic organizations is just one of many. For example, the state of the economy, the incumbents' capacity to buy support, to pay the rent seekers, the fragmentation of the authoritarian leadership, the quality of the political institutions and the government's coercive capacity are all equally important when it comes to regime change. And civic organizations should monitor these and should incorporate these into their strategies. And I would like to bring in another factor, or highlight another factor that influences regime change, which is a rather obvious factor, but often underestimated and relates to what have been said to me before. Elections, which is
which are in particular important in authoritarian regimes that share characteristics with the Orbán regime. Elections hold a strategic opportunity not only for political parties but also for civic organizations who don't want to establish a party, they just want to have regime change. And I would like to bring in examples from Eastern Europe, from countries and organizations which used this moment which elections provide strategically for our discussion. But before that, maybe just briefly, let's clarify what kind of regime is the Orbán regime. You might have heard various labels describing the Orbán regime, such as hybrid regime, semi-authoritarian regime, electoral autocracy, or competitive authoritarian regimes, are all categories which indicate that there is a centralized regime with a combination of autocratic and democratic features, where formal democratic institutions exist but are abused so that incumbents have a significant advantage over their opponents. And elections are not an exception. There are immense challenges built into the system to make it very difficult to replace the incumbent through elections, such as the manipulation of electoral rules, the manipulation of voters, or campaign financing. However, Hungary is still in the EU, and the elections are still taken seriously. And the question is, why? Why is this an opportunity? Elections are like natural weakness on the shield, because there's a built-in opportunity in the system to generate change through democratic means. And it is also an opportunity to expand mobilization. This is a site to expand mobilization. This is an opportunity for contentious politics, because people would participate anyways. Millions of people consider to participate, to activate themselves in election times. So the question is how other countries and other organizations used this moment strategically to achieve regime change in Eastern Europe. So I would like to bring in a few examples to inspire us. So there are a couple of inspiring examples between 1998 and 2005 in Eastern Europe, in countries which did not fully democratize in the early 90s, but did not remain fully authoritarian either. And thanks to the research of Valerie Bunce and Sharon Wolczyk, there are very well documented cases in these countries, and we know what power structures civic organizations built and how they use this moment. So I would like to bring in a few lessons learned from these examples, and in particular I would like to highlight Slovakia, where civic organizations were fighting against the regime of Vladimir Mečiar, Serbia in 2000, Slobodan Milošević, and Ukraine in 2004-2005 against the succession from Leonid Kuchma to Viktor Yanukovych. So what are the main lessons learned in these cases? That there is that an aligned civic opposition is exactly as important in these regime changes as a united political opposition. There was a renowned activist called Pavel Demes who said that regime changes are driven by participatory
infrastructure, participatory democracy, and the political infrastructure. And what made the successful cases different from unsuccessful cases was that there was a network of organizations who have been active in the previous years, built coalitions, worked on issues, but when it came to the elections, they engaged with the electoral moment and ran an ambitious, innovative electoral campaign, which was explicitly anti-regime and ran at scale. So what do I mean by anti-regime? I mean that these civic organizations highlighted issues and visions in a way that they made it clear that they envisioned their future without the authoritarian incumbent. And what do I mean by scale? I mean that these organizations had either a mass organizational base or a mass membership base. And it was an infrastructure of diverse organizations bringing different skills into the game. For example, in OK in Slovakia in 1998, OK 98 was a coalition of 60 NGOs, typically NGO-type organizations, which we all know so well in Hungary. But they ran an ambitious campaign. They communicated their vision to the people and across the country. In Serbia, it was a bit different. You probably all know Otpor, the youth movement, with a membership base of 60,000 people, 100 offices across the country. It's pretty unimaginable in the Hungarian context. But there was also an NGO coalition of Islas 2000, which had 150 NGOs engaging in the elections. And there was also an organization which had expertise in monitoring the elections called Center for Elections and Democracy, which could manage more than 20,000 volunteers. So this is a diverse, interesting infrastructure, and Ukraine offers similar examples. And these organizations also reached out to a wide variety of constituencies. For example, Otpor built alliances with ethnic Hungarians, trade unions, scientists, the church, or pensioners, and OK 98's campaign became a breakthrough when a confederation of unions joined their campaign. And I think, and also an important constituency in these regime changes were the youth. Since Otpor was a youth movement and Pora was a youth movement in Ukraine too, which played a significant role. And it's important to remind ourselves of this, I think, when there will be a demonstration in front of the parliament today at 5, and we all encourage you to join that demonstration, that student and teachers demonstration after the conference. It's never enough to emphasize or remind ourselves of the significance of building coalition between constituencies and putting energy, putting efforts into building a base, especially when we are in Hungary and when we are when Hungarian activists are fighting against a regime which is so well rooted in society. Okay. So how does these civic infrastructures operated?
how did these civic infrastructures operate? They drew on analysis pretty much as opposition parties would do. So they, in Slovakia, for example, OK98 was mobilizing young voters because they measured that young people are less likely to vote, but when they do, they would vote against Mečiar. They did voter outreach. Again, the example from Slovakia, they managed to reach out to 1/3 of all the Slovak settlements and have one-on-one conversations with voters, organized events that like concerts or other events with famous artists, etc., etc. Election monitoring was also an important part of these activities. And last but not least, they could train activists at scale. And why are these important now? To wrap up, because there is a huge demonstration going on in front of the parliament very soon, and it's still unclear how these demonstrations are going to lead to a result. And it's also important to remind ourselves that in Hungary we have a lot of this civic infrastructure, what we can see in these other Eastern European countries and Eastern European regime changes. And some of the pillars, some of the components are robust, some of the components are small scale, and some of the components are missing, but it's there. And if we value it, if we think about it, then maybe we will be able to improve it in a way that it leads to a breakthrough. Köszönöm, és akkor mielőtt egy nagyon gyors lezárókört tennénk, én még... Yeah, I have a question for you. Még Grigorit szeretném kérdezni, hogy ugye itt Alex is választásokról beszélt, Betty is választásokról beszélt. Reflektálnál erre a választások szerepére a rendszerváltásokban, mondjuk Oroszország szempontjából? Well, I'll try. Well, actually, I would indeed go a little bit deeper on reflecting what has been said already. Because apart from elections, I think there was a lot of important things mentioned about a wider coalitions and a bigger outreach. I think, both relating to elections and relating to the general movement. One of the I think key lesson learned on the Russian example or Ukrainian example would be an informal and national-wide and grassroots movements versus institutionalized actors. And I think this is what we observed on the experiences of both Russia, Ukraine, and many other countries, is that in many cases, grassroots coalitions are more important than the institutionalized actors. Institutionalized actors are important to keep democracy after the regime change happened. But to actual for the D-Day, for the movement, it's more important to have more people engaged, and rather it would be a different kind of forces, rather it would be some very unusual coalitions, but they would be a grassroots, they would have a more people face, they would be able to outreach different kind of communities and different kind of constituencies. And if we got such outreach, then I think with the movement and with elections, we have more possible outcomes. If we're going to talk about the Russian limited experience of electoral successes, but while it's kind of funny, but there was a number of electoral campaigns before the full-scale invasion, which was actually, giving hope
Particularly, there was a municipal campaigns both in Moscow and St. Petersburg on so low level. Like in Moscow, that's like a huge city, so there are over 1,000 of municipalities. So there are really a lot of municipal seats in those local parliaments, which was for a long time under the radar. And effective coalition building and effective campaigning on this low level where you actually, even like it was 2017, 2019 where those actions was happening. That wasn't an easy years already, but even in in a Russian reality, there was a possibility for really big gains on those seats, which was not only, while those seats don't provide too much of the power, they was really becoming a school for the social campaigning for the people on the regions, and a very good empowerment tool for a very low-level grassroots politicians from different communities, so they could actually make their first steps. And we saw a lot of cases where those people who just went to the first ever campaign in their life, just walking door to door by their neighbors, would grow up to the city-wide known politician in a year or something. Those definitely are inspiring cases. It's like the issue though is we are talking about kind of different level of authoritarian states and its ability to to commit crimes and repressions. Yeah, so this is because of this, speaking about electoral tools on a different level still have certain limitations, right? But on another side, the one issue why we talk about elections is, well, that's a tool of gaining power, right? But another way why we're speaking about elections, especially low-level elections, is a tool for community building, for empowering your movement, for empowering particular phases of your movement, and for for outreaching to more of the people through more or less common instruments. Köszönöm, és akkor most fordulok hozzátok. Egy pici késésben vagyunk, de azért még szeretném, hogyha lenne lehetőségetek kérdezni, azok, akik most itt ülnek a közönségben, úgyhogy azt kérdezném, hogy van-e valami, amit hozzátennétek, vagy elmondanátok a véleményeteket, vagy kérdeznétek Bettitől, Grigoritól, vagy Alextől, és ha igen, akkor látok ott egy kezet. Még csak azért, hogy lássam, hogy hány érdeklődő van. Van-e még? Pillanat. 2. És nem látom, de ott mutatja valaki, hogy 3. Én nem látom, de ott. Aha, jó, akkor ennyi lesz, köszi. Akkor titeket 3-atokat hallgatunk meg. Bocsánat, csak mit nem látunk, mint látjátok. Oké, köszi, akkor nevet mondja, Koncz vagyok. Egy sehová nem tartozó, de mindennel foglalkozó önjelölt aktivista, mondjuk így. Ami kérdésem lenne, hogy ha már itt többeteknél fölmerült, hogy nincs mese, létre kell hozni az adott jogi intézményrendszerek, és itt az alatt a pártokat értem, ezeken kívül a civilek köréből, a már létező, különböző szakterületen dolgozó és tudást és tapasztalatot és jövőképet felmutató szervezet létezik, hogy na, belezavarodtam. Szóval ha már ezek vannak, mert rengeteg van, akkor van-e arra részükről szándék, és mindazok, most maradjunk a közéletiskolája, mert most itt vagyunk, szándék és lehetőség, hogy ezeket olyan hálózatba kapcsoljuk. Elinduljon egy olyan hálózatba kapcsolódásuk, ami még a részükről semmiféle elköteleződést, hosszú távú elköteleződést nem kíván, de mégis csírája lehet annak, hogy abból valami ilyesmi elinduljon ilyen irányban. Most csak példaként hozom meg az oktatási dialógust, ugye egy szűk szakterületen belül, ahol most már szülők, gyerekek, stb. Szóval, hogy a legkülönbözőbb területen meglévő, már működő civil szervezeteket összehozni. Köszi. Köszi, és hallgassuk meg a többieket is, szóval egyszerre szedjük össze az összes hozzászólást, kérdést, hogy aztán egyszerre lehessen. Azt mondja, itt volt még egy, és aztán ott fönt.
most mind a ketten ugyanabba az irányba mennek. Nem érsz. Thank you. Listening to you makes one person wonder how we ended up here, that we have to have a conference on this topic. So what I'm worried about, what if we are able to make the change, but then what? Then what we should do in that very feeble and sensitive situation. I would be curious about your thoughts. How should we approach, and I like the approach of the long game. What should we do, what kind of mindset we should have if change happens, to prevent situations like these to happen again when we have to fight for such a change. Thank you. Köszönöm, és akkor arra kérlek titeket, akik a mikrofonnal, hogy próbáljatok velem kommunikálni. Itt volt egy jelentkező, meg ott legfölül. És csak őket tudjuk már meghallgatni, úgyhogy akkor kezdjük ott fölül, és itt csak nyújtsd már föl a kezed, léci, Veronika, köszi, hogy megtaláljon téged a mikrofon, köszi. Nekem az lenne a kérésem, különösen a külföldről érkezettekhez, mert itt Magyarországon azért elég érzem azt, hogy túlságosan fraktált a társadalom, tehát túlságosan töredezett ahhoz, hogy elérjék a civil szervezetek őket, tehát inkább mondjuk én speciál elég sokáig voltam hajléktalan, és hát ott látom leginkább, hogy a lecsúszások hogy jönnek létre, tehát hogy milyen bántalmazás és hasonló borzalmas emberi helyzetekből kerülnek emberek hajléktalan helyzetbe, anélkül, hogy csak az anyagiakon múlna. Tehát az a problémám, hogy azt szeretném megkérdezni, tehát, hogy például a hölgy, aki Arizonából érkezett, hogy dolgoznak-e azon például, hogy kétnyelvűek legyenek a szavazólapok például, tehát hogy ne legyen probléma az, hogy csak angol nyelvű. Vagy például az Oroszországból érkezett nagyon-nagyon szimpatikus úriember tud-e abban segíteni az anyaországi oroszoknak, hogy szintén a fragmentáltság, tehát a töredezettség miatt minden korosztályból és rétegből minél több emberhez eljussanak az ő tevékenységeik, hiszen én nagyon értem a fiatalok aktivitását, de a közép és idősebb korúakat is épp úgy el lehetne érni, csak kellenek csatornák, ami nagyon működőképes lehet, hiszen mondom, én hajléktalanként láttam, hogy mindenféle társadalmi rétegből akár oda kerülhet az ember. Tehát lehet szervezni őket bármilyen szinten, csak el kell őket érni. Köszönöm szépen. És akkor itt egy utolsó. Sziasztok! Én egy nagyon jó módú kerületből jöttem, a második kerületből Budapesten. Az lenne a kérdésem elsősorban Alexhez, mert épp megnéztem, hogy Arizona az ilyen 7,2 milliós térség, tehát 1-2 millióval többen lakunk itt Magyarországon, de azért hasonló a helyzet. És azt szeretném kérdezni, hogy ugye egy nagyon hosszú távú játékról mesél, 12 év munkájáról, és érdekelne, hogy hogyan sikerült azt elérnetek, hogy ebben a 12 évben az a sokféle kicsi megmozdulása civilektől, civil csoportoktól egy közös memóriává állt össze. Tehát hogy tudtátok megmutatni azoknak az embereknek, akikkel és akikért küzdöttetek, hogy azok a sikerek, amiket lépésenként elértetek, azokat tényleg ők érték el, és tényleg ezek az apró kis lépések, hogy tudtatok erre emlékezni, hogy tudtatok nem elfelejteni, hogy tényleg az azért történt úgy utána, mert mi ezt meg ezt csináltuk, eltelt megint 4 év, és még emlékszünk rá, hogy tényleg az azért történt. A másik kérdésem az lenne, azért is, mert egy jómódú második kerületből jöttem most ide, hogy kaptatok-e segítséget, támogatást nálatok esetleg jobb helyzetben lévő térségekből ebben szolidaritás, tettleges szolidaritás módon. Köszi. Köszi, és akkor arra kérlek titeket, hogy válaszoljatok viszonylag röviden, mert kicsit már a szünetben vagyunk. És szerintem Alex kezdje, mert hozzá több kérdés volt, és aztán Greg. Thank you for the questions. Let's see. It was a lot of questions, so I'm definitely trying to remember. To your question about the long term, I think, you know, for us, we had to focus on the long term and being able to have a North Star that we were building toward. And so we built further than this moment of having Democrats elected. For us,
you know, many Democrats show up as neoliberals. And so the end goal is not actually the election. The end goal is being able to build enough leaders so that they can continue building the torch toward the future and building campaigns that resonate with the young leaders. I know when I came into the movement, I thought the movement started when I started, but there was already so much work that had been done before me. And so the thing that I perhaps also should mention now is that Lucha has trained thousands of leaders throughout those 12 years. And so those leaders, some stayed in the movement, some are now chiefs of staff, some are campaign managers, some are fanned out throughout the state in different political offices. And that's sort of how we're also operating and being able to have an inside-outside game at the different levels of office that matter to us. And so sort of connected to your question about, you know, how was it that we were able to change the conditions on the voter suppression? It's still a continuous fight. With the work, and with any politician also, it's always a negotiation. But we have to be able to create the conditions to come into the negotiation from a place of power with people's voices and real experiences at the center. And what we have done within the organization is we had to take on electoral campaigns in order to change the circumstances that we were experiencing with the systemic voter suppression that was happening within really the two most important counties in the state, which was the Tucson area and the Phoenix area, the two main most populous cities in the state, where there was significant attempts and attacks at not allowing our communities to be able to participate in elections. Also sort of connected is when SB 1070 happened in the state, it really was an attack on the Latino community. But what, you know, analysis and more information and understanding the root causes and understanding who the culprits are to the challenges that all of our communities are facing is that we're united in one struggle, often against special corporate interests that are ensuring that all of our voices are not heard. And so we were able to make connections across race, across issue, and understanding often that like our struggles are very much tied together. And so within sort of like the immigrant rights fight, what we very much understand now is that those that are, you know, those entities and the system that is separating and detaining our families are the same systems that are murdering our Black brothers and sisters. And so our fights are very much united. And so what we, you know, have been doing now is a lot of political education to be able to sort of uncover the root causes and the culprits and how each person has agency to be able to not only learn their story, but learn the story of, you know, who are at the center of this and the power that each person as a also collective now within an organization, within a coalition, and within an issue-based structure can do to fight back against that. Not sure. Yeah. Menjünk tovább a Gregre. Yeah, just a couple of very short comments. One on languages and the communities. You know, in Germany there is one very unpleasant party called Alternative für Deutschland, or Alternative for Germany, which is famous for it being a European skeptic and far right. They're also famous for outreach in their communities in 6 different languages,
because they got a very good support from the Russian Germans, Polish Germans, Turkish Germans, and etc. So they actually print and outreach to the possible electoral base in all sorts of languages. And this is not that complicated, actually, if you work with those communities. So this is like simple, even if like those folks can, why we can't? And the second answer is on the long term. You know, in Russian context, there are so many people who are rather would think about what we're going to do once, you know, the regime going to fail, rather than to try to actually make this regime fail. Then we look sometimes at the very different angle on this. But this is true. For example, in Russia in 1991, when Soviet Union collapsed, there was really lack of understanding how we changes this country, and the economists knew better, politicians knew less. That's what we now see: a very strong central bank, a very weak political institutions. So yeah, the planning is good. Betty, te szeretnél reflektálni? És aztán lezárjuk. In English to the question that came in English. And I'm glad you asked that because time is short and I was cut off a little bit. And it's very important to talk about why it is difficult or why it is problematic to use the elections as a moment of opportunity. In the examples that I brought from these Eastern European regime changes, you might know that these countries took very different trajectories after the regime change. Some of them became rather stable democracies, and some of them went through another cycle of autocratization. And we don't have to go that far, even in the US, working around the elections, and as Alex explained, bringing in new leaders don't necessarily bring the canon. So this just reinforces what we talk about, that having strong, organized communities are very important, because our society's natural state is to be disorganized, and a lot of efforts have to go into make them organized. And also, this civic infrastructure is again important in Hungary, where we deal with oftentimes a very unauthentic opposition, or part of the opposition is very unauthentic. And we have seen in the last couple of years, or in the last elections, evidence that when there is strong civic infrastructure that engages with the electoral moment, can transform how the opposition thinks about itself. And that feeds into what the trajectory will be after a possible regime change. És akkor a magyar kérdésre viszont magyarul válaszolok, és így fogom lezárni, mert így már kevésbé zavaró az, hogy egyébként hallanám magam, ahogy fordítanak. Kicsit úgy nehéz lett volna beszélni. Hogy én nagyon örültem annak a kérdésnek, ami ebből az irányból érkezett, mert jó volt hallani azt, hogy neked ennyire magától értetődő, hogy a civil szervezeteknek legyenek azok mozgalmi szervezetek, vagy formálisabb civil szervezetek, de élniük kellene ezzel a lehetőséggel, amit ezek a kis, azok a kis lehetőségek, amit a választások kínálnak. De szeretném azt hangsúlyozni, amit mindannyian tudunk, de jó ezt így szerintem magunknak újra és újra mondani,
hogy nem volt mindig magától értetődő, hogy a választásban, mint lehetőségben gondolkodjunk. Noha vannak jó példák az elmúlt 30 év történetéből, de sok szervezet, köztük a közélet iskolája is rengeteget tett azért, hogy ez a kultúra, ahogy a civil szervezetek dolgoznak, kapcsolódnak, miben látnak lehetőséget, amikor egy autoritár rezsimben dolgoznak, az változzon. És hogyha végignézzük az elmúlt 13 év történetét, minden ciklusban nagyon más volt ez a választási infrastruktúra, nagyon más volt azoknak a szervezeteknek a felépítése, amelyek valamilyen szinten használták a választást, mint lehetőséget. 2010 és 14 között, 14 és 18 között, 18 és 22 között. Ezen most nincs időnk végigmenni, de az biztos, hogy mostanra egy nagyon érdekes konstelláció állt fel, és szerintem jó lenne erről egyetértek, jó lenne erről tudatosan gondolkozni. Köszönöm szépen, és nagyon köszönjük nektek, hogy elfogadtátok a meghívást. Most ezzel lezárjuk ezt a beszélgetést. És akkor ugye ez volt a nyitó beszélgetése a Közös hatalmunk konferenciának, melynek az volt a címe, hogy hogyan történik a rendszerváltás, és mi a civil szerveződések szerepe, úgyhogy azért alapvetően ezen a gondolaton fogunk tovább menni. A következő beszélgetés az talán nem is véletlen, a tömeges szerveződésekről fog szólni, és arról, hogy hogyan építsünk országos hálózatot. És fel van nekem írva, hogy mit kell elmondanom minden beszélgetés végén, úgyhogy elmondom, hogy akik most ezt élőben követik az interneten, a közvetítés nem ér véget, ugyanitt tudjátok majd követni, és fönt a regisztráció mellett van kávé, meg tea, meg rákcsálni való mindenkinek, aki itt van, és 10 perc múlva folytatjuk, az 14:55, és pontosan fogunk kezdeni azért, hogy csak 10 perces csúszásban legyünk. Köszönjük szépen!
kapcsoljátok be, amikor beszél. Switch on the microphone. 1-2. A streambe kevés dolog szűrődjön be. És akkor nektek 2. Igen. Akkor jó napot kívánunk mindenkinek, sziasztok! Folytatnánk a konferencia programját. Akkor, mint ahogy Tessa átvezette, ez a mostani a Tömeges szerveződés, hogyan építsünk országos hálózatot címet viseli. És akkor legelőször is bemutatnám a résztvevőket. Kezdjük onnan. Tördlei Kata, tanár, noha most nem tanít, erre majd lehet, hogy kitérünk. A Tanítanék mozgalomnak az egyik képviselője, és az oktatási mozgalmak kapcsán van most itt. Rácz Béla, az Egy Magyarország képviselője, aki a roma mozgalmakat fogja, vagy a mozgalmat fogja most hozzánk egy kicsit közelebb hozni. Bolba Márta, józsefvárosi evangélikus lelkész, de jelenleg egy lakhatási mozgalmi kezdeményezésnek az egyik facilitátora, szóval, hogy most a lakhatási mozgalom szempontjából kértük őt, hogy jöjjön, és Gordon Whitman, ki a Faith in Action nevű amerikai szervezetnek az egyik vezetője, és vele is fogjuk most kezdeni a bemutatkozást. Úgyhogy Gordon, azt kérném, hogy egy kicsit mesélj kérlek erről a szervezetről, arról, hogy milyen területen dolgoztok, kikkel és kikért, és hogy mi a cél. Köszönöm. So I work as a community organizer and have for the past 25 years. Like the person who is sitting in this chair in the last panel, and Alex. And what that means is that I work with people to build mass-based organizations that are led and owned by working people and poor people. That work is not easy, but it's not impossible. And the organization I work for supports grassroots organizing in the United States, Central America, the Caribbean, Africa, and some initial work in Eastern Europe, in Slovakia, and Hungary. I work very closely with Pastor Bolba. And I also coordinate an international learning exchange, which is a vehicle for people who are doing grassroots, what we talk about as base building organizing from the bottom up in different countries so that people can learn from each other, because this work is hard but not impossible. So this a word about the faith side of it, because people can have different reactions to that. So the faith
dimension of faith in action really is deeply rooted in the role of spirituality and religion in the Black freedom struggle in the United States and in liberation theology and popular education. And we understand that to build mass-based organizations and to connect with people who are disconnected from politics, working people, poor people, people in communities that have been oppressed and marginalized, spirituality, culture, values, and religion matter a lot. So we really work with those tools as tools to engage large numbers of people. Köszönöm szépen. Ez a név egyébként egy lefordíthatatlan szójáték, Gordonnak erről nem lehet tudása, de most egy kicsit azért közelebb hozzuk hozzátok. Ugye ez a hit a cselekvésben, és ugyanakkor jelentheti azt is, hogy hit akcióban, tehát amikor használod arra a hitet, hogy valami történjen. És akkor most tovább megyünk, és megkérem a Mártit, igen, hogy szintén válaszoljon erre. Most kifejezetten itt a bérlői csoportos érdekvédelem kapcsán kérdezünk, hogy tehát kikkel dolgoztok, és mi a cél? Ugye én a 8. kerületben dolgozom evangélikus lelkészként 12 éve, és azt talán nem tudjátok rólam, hogy soproni vagyok, és egy önkormányzati bérlakásban nőttem fel, úgyhogy én is megtapasztalhattam azt, hogy milyen egy ilyen lakásban lakni, és hát ilyen módon nem vagyok 8. kerületi bérlő, de én magam is így nőttem fel, és például tudom, hogy a szüleim arra játszottak egész életemben, hogy minél olcsóbban megvehessék azt a lakást, amiben mi felnőttünk, és ezért nem újítottak fel rajta semmit, hogy tényleg meg tudják venni. Tehát, hogy ez azt jelenti, hogy cserépkályha volt, nem volt vidékfa, és hogy nem volt meleg víz, és azt hiszem 2 konnektor volt jó az egész lakásban, mert a villanyvezetékek sem működtek, tehát nagyon tudok azonosulni a bérlők problémáival, hogy eladják, nem adják. Végül is már én meg tudtam venni, de 30 évig vártak arra, hogy mikor vehetik meg, és ez már az édesapám életében nem valósult meg. Tehát, hogy egy kicsit tudom belülről is azt, hogy milyen önkormányzati bérlőnek lenni, és hogy milyen az, amikor a fejed fölött hozzák a döntéseket, és milyen az a perspektíva, amikor voltatok már társasházi közgyűlésen? Tehát amikor ez is egy távoli vágyálomnak tűnik, most ezzel nem tudom, hogy ennyire tudtok azonosulni, tehát hogy egy átlagos bérháznak nincs képviselete, nem tudnak beleszólni abba, hogy mi történik velük, és ez fontos dolog, hogy itt a 8. kerületben ez egy nagyon régi bérlők által szervezett kezdeményezés, amiben ilyen a városrehabilitációs formákat meghekkelve bérlők oda mentek mondjuk egy fórumra, amikor azt akarták nekik megtanítani, hogy helyesen szellőztessenek, akkor majd nem fognak penészedni a lakásaik, amik fullvizesek amúgy, meg egy elrontott felújítás miatt ugye lecserélték az egyiknek a tetejét, elázott 4 emelet magasságig az egész, és tiszta víz volt és penész a felújítás után, és ezeknek a lakóknak megpróbálták azért elmagyarázni, hogy kell szellőztetni, mert az ő hibájuk ugye, hogy vizes a lakás. Tehát ő Badzsó Angéla volt például, akit ismerhettek, aki egyszer oda penderült egy ilyen fórumra, és benyomta a pendrive a laptopba, és elkezdte magyarázni, hogy működött náluk ez a felújítás, hogy hogyan lógnak a vezetékek, és így tovább. És aztán évek teltek el, és ezek a bérlői szerveződés az most úgy indult el már talán a 3., 4. etapban, a legutóbbi történetét mondom el, hogy a bérlők meg tudták fogalmazni közösen hétről hétre találkozva, hogy mik azok a strukturális változások, amelyben jobban lenne kontrolljuk az életkörülményeik felett, és ez a legutóbbi periódus 2 éve tart. 130 ilyen önkormányzati tulajdonú ház van, ebből a bérlőknek így szervezetten 30 házzal van direkt kapcsolatuk, és most az önkormányzattal minden hónapban egyszer már a bérlők tudnak közvetlenül kapcsolatot felvenni és befolyással lenni a szervezet fejlesztésre, tehát a vagyonkezelő szervezetének a fejlődésére, illetve
illetve negyed évente van egy olyan fórum, ami sajtónyilvános esemény, és akkor ott a bérlők, a vagyonkezelő és az önkormányzatnak a képviselői egyszerre tudnak arról a nyilvánosság előtt beszélni, hogy mi a terv a public housing, vagy a közösségi lakhatás, vagy az önkormányzati tulajdonú bérlakás szektorral, ennek a jövőjéről és a körülményeiről mit lehet tudni. És hát ez nagyon-nagyon fontos, hogy tudjátok, hogy azért Józsefvárosban teljesen nyílt volt az még néhány éve, az előző polgármesteri ciklusban is, ilyenekkel lehetett ott választást nyerni, hogy tisztítsuk meg a kerületet, fehérítsük a kerületet, és a gentrifikáció a fő irány. Ez a szegényeknek azt jelenti, hogy aktívan ki vannak szorítva azok arról a helyről, ahol 30-40 éve lakik a családjuk, és hát a bérlőknek ez egy olyan fontos dolog, hogy gyakorlatilag az életterüket veszítik el, ha nem szerveződnek. Köszi szépen, Márti. És akkor Béla, kérlek, hogy ugyanerről, tehát hogy milyen területen dolgoztok, kikért, és mi a cél? Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Rácz Béla vagyok, az Egy Magyarország kezdeményezés alapítója, egyik alapítója. Mi 2019-ben alakultunk. Leginkább a Mi Hazánk mozgalomnak a tevékenysége miatt, és ez ugye manapság napjainkban is újra élet, lehet látni ugye a fasizmusnak az újra a jelenlétét a közbeszédben, illetve a napi történésekben. Tehát lényegében azt mi szervezetünk azért alakult, hogy a romák számára fontos ügyeket megjelenítsük, hangot adjunk nekik leginkább választásokkor, de választások között is. Viszont a mi megközelítésünkben nem etnikai alapon szeretnénk ezeket az ügyeket megjeleníteni, hanem sokkal inkább ügyfókuszúan. Tehát például, hogyha egy települési problémáról vagy ügyről beszélünk, akkor az nem csak a romák számára fontos, hanem mondjuk egy település életében is fontos, és ugyanez igaz, mondjuk, hogyha itt a határon nézek, mondjuk az oktatásnak vannak szegmensei, amelyek mondjuk a romák számára fontosak, például a szegregáció, mondhatnánk úgy, de hogy alapvetően azt gondoljuk, hogy ez egy össztársadalmi probléma és kérdés, és mi ebben a keretezésben lehet azt mondani, hogy hoztunk be új innovációt, vagy illetve új megközelítést, hogy romák egy Magyarországért dolgozunk, tehát mi is hazafiak vagyunk, mi is magyarok vagyunk, és nem csupán a romákért dolgozunk. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy partnerséget, szövetséget szeretnénk kötni minél több nem roma szervezettel, politikussal, azzal a céllal, hogy amikor egy Magyarországért küzdünk, akkor ebben közösen tegyünk és vállaljunk feladatokat. Röviden így foglalom össze, és tovább adom Katinak, hogy ő is el tudja mondani. Köszönöm. Bátor srác vagy, ne katizd le még egyszer. Kata, kérlek. Olyan mondjuk vagy, mint az anyukám. Ha mondjuk a középtávú célokról, Kata, hogyha beszélnél, mi az oktatási mozgalmat illeti. Tehát a Tanítanék mozgalom az önmaga 2016 óta létezik. Elsősorban az oktatási rendszerünk tartalmi és strukturális problémáira igyekeztünk felhívni a figyelmet. Nem mi kezdtük ezt el, tehát nem akarom ezt magunknak vindikálni. Már évekkel azelőtt elkezdődtek tiltakozások, és voltak olyan csoportok vannak is, akik ez ügyben dolgoznak, de akkor valahogy sikerült megszólítani pedagógusok nagy tömegét azzal kapcsolatban, hogy rámutassunk ezekre a problémákra. Azért teszem erre a hangsúlyt, mert nagyon sokat változott 2016 óta az, hogy milyen célkitűzések vannak a fókuszban, és elmozdultunk egyfajta ilyen munkavállalói érdekképviseleti célok felé, hiszen olyan súlyossá vált mondjuk a bérhelyzet és a munkakörülmények helyzete az oktatási rendszeren belül, de a fókusz az továbbra is az oktatás modernizálásán van, azon, hogy egy olyan oktatási rendszert lehessen létrehozni össztársadalmi egyeztetések alapján, amely megfelel az összes Magyarországon iskolába járó gyerek és fiatal érdekeinek,
ami elősegíti a boldogulásukat, és megfelel annak az egyébként alkotmányban, illetve alaptörvényben megfogalmazott célnak, hogy mindenkinek jár a számára legmegfelelőbb oktatás. Ez most megfejeltetett, mondom, az aktuális problémák miatt bérjellegű és munkakörülményeket illető kérdésekkel. Akikkel együtt dolgozunk leginkább, azok pedagógusok, de az a célcsoport, akiért dolgozunk, azok pedig a diákok. Mert mintha most a tanítanékról beszélsz. Igen. Hát nyilván egy szélesebb kontextusban ott aztán van minden, és az egyetlen közös pont az, hogy akár szülői szervezetekről, akár diákszervezetekről, akár más tanári vagy pedagógus szervezetekről beszélünk, mindenki igyekszik fókuszba tenni a gyerekeket és az ő helyzetüket, mert ők azok, akiknek kötelező iskolába, óvodába, akárhova járni, és ők azok, akik elszenvedik ennek a válságos helyzetnek az összes rossz hatását, és ők azok, akik megérdemelnék, hogy valami jobbat kapjanak, nem nagyon van választásuk. Köszi szépen mindannyiótoknak, akkor azt hiszem, hogy értjük, hogy adott itt 3 mozgalmi képviselő, akik adott területeken dolgoznak, és akkor adott a Gordon, aki meg közösségszervezéssel dolgozik, ami inkább egyfajta módszer, amit sok demokratikus törekvés mögé oda tudtok rakni, mint egyfajta eszközt. És ami azt hiszem, hogy mind a 3-ótoknál nagyon használatban van a munkátoknak ez az alapja. És akkor picit így ezen a vonalon mennék tovább veletek most kezdetnek 3-ótokkal, hogy kicsit ágítsuk ki a fókuszt, és beszéljünk a nektek fontos tematikus mozgalmakról. És tulajdonképpen az első kérdésem az igazából az mindannyiótokhoz, de kezdjük mondjuk Bélával, hogy lehet-e beszélni egyáltalán egységes Toma mozgalomról, kik a szereplők, milyenek a kölcsönhatások. Érdekes a kérdés. Ugyanolyan jellegű ez a kérdés, mint lehet-e egységes női mozgalomról beszélni, vagy más mozgalmakról. Én azt gondolom, mikor azt halljuk, hogy roma mozgalom, vagy roma mozgalmak, akkor alapvetően ugye az jut eszünkbe, hogy romák próbálják az egyenjogúságot elérni, akár önmaguk, akár együttműködésben másokkal. És mondjuk én ezt kitágítanám egy ilyen európai szintre is ezt a dolgot, mert hogy a roma mozgalom az nem, tehát hogy egyrészt transznacionális, tehát hogy sokfajta, sokféle és különböző határon túli együttműködések is születnek. Tehát akár arra gondolok, hogy például megszületett, volt egy megegyezés, ugye, amikor megszületett a roma himnusz, meg a jelképek 1971-ben, ugye egy első olyan lépése a roma mozgalomnak, amikor roma értelmiségek összejöttek, és azt mondták, hogy akkor a mi népünknek legyenek jelképe is, ebben egyetértés volt különböző országokból jövő képviselőknek, az egy nagyon fontos mérföldkő. És innentől kezdve, hogy leginkább ez ilyen kulturális, meg identitásra épülő mozgalmak voltak nagyon sokáig, mert hogy ugye az erős, azt több száz éves asszimilációs politikának ugye az egyik ilyen nagy kérdése az volt, amikor a roma értelmiség 60-as, 70-es években magához tért, illetve egyáltalán kialakult, hogy meghatároztassa önmagát. És alapvetően jobban kellene ezt kutatnunk és ismernünk nekünk magunknak, romáknak is, mert itt nagyon nagyszerű eredmények vannak. És hozzájárultak mondjuk, hogyha Magyarországot nézzük, a magyar kultúrához is ezek a vívmányok, ezek az eredmények, akár zenében, akár táncban, vagy bármilyen művészeti ágakban. És akkor ennek van egy következő lépése, vagy következő szintje, amikor ez leginkább már a rendszerváltás előtt, de a rendszerváltás utáni időszakra datálható, amikor úgymond a demokratikus átalakulásnak köszönhetően lehetőség volt a romáknak is bekapcsolódni, akár politikába, akár civil mozgalmakba. És itt igazából a fordulópont a kisebbségi önkormányzati rendszernek a létrehozása volt, 93 is, ezután pedig azoknak a megalakulása, ami nagyon-nagyon sok olyan szervezetet segített maga a törvény, hogy helyben elkezdjenek autonóm szerveződéseket létrehozni, aminek aztán látjuk ugye a tendenciát, ezt ebben nem akarok benne, csak hogy a kérdésre próbáljuk válaszolni. És alapvetően az EU csatlakozás előtti időszakban elkezdtek
mikor már látszódott az, hogy átpolitizált a kisebbségi önkormányzati rendszer, tehát hol a jobb oldal, hol a bal oldal határozza meg azt, hogy milyen legyen ez a képviselet, ez a civil mozgalom, ami ugye a kisebbségi önkormányzati rendszerben nem is mondható igazából civil mozgalomnak. Nagyon sok olyan szervezet alakult helyben és országosan is, akár a kisebbségi önkormányzat mellett, amelyben sokkal szabadabban tudtak megjeleníteni ügyeket, és ez már sokkal inkább az érdekképviseleti munkához voltak kapcsolhatóak. És ennek a nemzetközi vonulatai ugye az, hogy mondjuk hogy Magyarországon sorozatgyilkosság történt mondjuk nem régen, 2008-2009, ennek mondjuk leágazásai, tehát hogy sok más országban is megvoltak. És amikor a szolidaritás az átível határokon túl is romák között, akkor én azt mondom, hogy ezek a mozgalmak összeérnek. Amikor egymásért kiállunk, amikor nekünk ugyanúgy fáj Szerbiában megölt testvéreknek a halála, mint mondjuk akár Ukrajnában. Tehát ez a mozgalom azt lehet mondani, hogy európai szintű, nagyon sokszínű, azt lehet mondani, hogy mindegyik majdnem egy kettős identitású, tehát mindenki az anyaországgal is azért egybefügg, integrált. És ha azt kell mondani most, hogy kezd ez megtestesülni, akkor azt mondanom, hogy leginkább ügyek mentén, és én is ebben hiszek, hogy az ügyek mentén tud előrelépni, megfelelő általunk képviselt erős roma-magyar kettős identitással. Kicsit még ugrálnék ezen az ügyek mentén való vagy működésen, hogy azt értjük, azt hiszem, hogy akkor a roma mozgalom világszerte van, és ott van egy nagyon erős és élő kapcsolat. Mi a helyzet itthon más mozgalmakkal, mondjuk adott ügyek mentén? Vannak-e ilyen együttműködések, szövetségkötések? Közepesen álnaív kérdést tettem fel, és majd a Katára át fogok vezetni, de Béla, kérlek, hogy még válaszoljál. Rendben. Hát alapvetően indítanám, hogy Magyarországon a civil szektor válságban van. Ez nem tudom, első blogban ez mennyire jött át, mert a végét kaptam a beszélgetések, az nagyon optimista volt, és tehát, hogy ez, alapvetően ennek így lehet örülni, csak én... Verjük szét, ne sajnáld, mondd. Jó, szóval én azt gondolom, hogy alapvetően a civil szektor az így szerintem válságban van Magyarországon, ebben belül a roma mozgalmi civil mozgolódás is. Olyan nagyszerű embereket veszítettünk el, például, mint Setét Jenő, és sokszor az a probléma, hogy egy-egy embertől várjuk a változást, tehát nagy vezetőket képzelünk el is. És az volna jó, és az én, meg a mi hitvallásunk is, hogy ez a közös vezetés, tehát amikor megosztjuk a vezetést, és felelősséget, feladatokat, azt tud előre vinni. És hogy válaszolok a kérdésedre, tehát hogy mi sokszor hívtunk be akár szervezeteket is, tehát nem roma szervezeteket is, pártokat is, ügyek mentén, például akár az egy Magyarország nyilatkozat kidolgozásánál is, ahol arról volt szó, hogy hogyan tudunk reagálni a szélsőséges szervezeteknek az akcióira közösen. És milyen Magyarországot szeretnénk, ez a mi deklarációnk, de egészen odáig, hogy ugye a tanítóik mozgalomban van egy olyan fajta együttműködés, például a Polgáralapítvány ügykoalíciójának, aminek romák a tagjai, és nagyon fontos, hogy olyan ügyekben, amelyek köztársadalmi ügyek, romák is megjelenítsük azokat a szempontokat, amelyeket mondjuk a katáik nem tudnak olyan hitelesen, vagy mondjuk másképp látják. Tehát, hogy szerintem a mostani történések azzal egyidőleg, hogy milyen nehéz, és hogy milyen nehéz eredményeket elérni a mostani rezsimmel szemben, azzal egyidőleg szerintem nagyon fontos az, hogy a romák hangja akár a progresszívabb, nyitottabb mozgalmaknál is megjelenjenek, mert nem hiszek abba, hogy nekünk külön és elszeparáltan kell társadalomról gondolkodnunk, meg egy Magyarországról gondolkodnunk, tehát akkor sose lesz egy Magyarország. Tehát én ennek nagyon örülök, és arra biztatok minden roma, nem roma szereplőt, hogy nyissunk egymás felé, mert egy országban élünk, és közösen kell megoldanunk a problémákat. Köszi, nagy kár, hogy nem ez a végszó. De azért megyünk tovább. Kata, tehát hogy akkor megkérlek, hogy beszélj arról te is, hogy az oktatási mozgalom most mennyire tekinthető egységesnek, vagy a különböző szereplők hogy állnak egymáshoz. Kicsit mégis közelítsünk az eredeti témánkhoz, ez az országos hálózatépítés. Amennyire én látom, ez az egész oktatási mozgalom, ami most nagyon hangos és nagyon aktív az elmúlt másfél évben, de az előtte levő években sem volt csendben, csak talán kevesebb figyelem
jutott rá. Ez egy nagyon-nagyon sok szereplős terület, mert csak ha magát az oktatást nézzük, akkor ha nagyon-nagyon leegyszerűsítjük, tényleg így lecsupaszítjuk, akkor is legalább 3 szereplője van, a diák, a szülő és a pedagógus. És akkor még ehhez kapcsolódik egy csomó mindenki. És nyilván a közös cél, amiről már az imént is beszéltem, tehát hogy egy megfelelő oktatást kapjon az összes gyerek és fiatal, aki itt kényszerül iskolába járni. De ezt a közös célt mindenki a saját nézőpontjából és a saját érdekei, vagy a saját szűrője szerint jeleníti meg. Ugyanakkor az elmúlt 1,5 év nem mindig gördülékenyen, és nem mindig nagyon egyszerűen, de valamiféle összefogást és egységes fellépést hozott ezeknek az összes szereplőknek a részvételével. Együttműködések születtek, egyes szervezetek, meg sok-sok szervezet között, és akkor itt olyan szervezetekre kell gondolni, akik már évtizedek óta dolgoznak, mint a szakszervezetek, akiknek teljesen más eszközeik vannak, mint mondjuk egy alulról szerveződő pedagógus szervezetnek, de hogy ezeket elég jól össze lehet passzítani, hogyha van egy közös cél. 2016 óta több jelentős, bár inkább az online térben jelenlévő szülői szervezet született meg, akik nagyon fontos szakmai és egyéb anyagokat tettek le az asztalra. Az elmúlt 1,5 évben megerősödtek a diákszervezetek, és itt most nem az egyetemista diákságról beszélek, hanem kifejezetten a középiskolás diákságról. Ezeknek a szervezeteknek, ezek sem a semmiből születtek, voltak ilyen akár kormány által használt, törvénybe iktatott szervezetek, de azokból is nőttek ki önálló entitások, illetve születtek teljesen alulról szerveződő, friss erőt behozó szerveződések. Ugyanígy a szakszervezeteken és a már 10 vagy 8 éve létező pedagógus szervezeteken kívül elindultak ilyen informális szerveződések, alulról szerveződve iskolai, tankerületi, közösségi alapokon, amik most szintén nagyon aktívak, még akkor is, hogyha a létszámuk nem nagyon jelentős, de erős jelenlétet tudnak produkálni mondjuk az online térben, és egyébként az utcai demonstrációk alkalmával is, illetve a munkabeszüntetések elősegítésében is. És akkor vannak picit lazábban a dologhoz kapcsolódó szervezetek, lévén, hogy azért, aki egy kicsit is belegondol, az tudja, hogy ez egy össztársadalmi kérdés, és egy fontos probléma mindenkinek, nem csak az éppen aktuálisan érintett személyeknek. Ilyenek például a roma szervezetek, akikkel nagyon-nagyon fontos az együttműködés, mert még ha ugyanazt is gondoljuk, tehát hogy például mondjuk ki a magyar oktatási rendszer egyik legsúlyosabb, legtragikusabb problémája, az az rettenetes szelektivitás és szegregáltság, amivel működik. Én erről nagyon sokat tudnék beszélni, de hogyha mondjuk fogyatékossággal élő gyerekeket képviselő szülői csoportok vagy roma szervezetek szólalnak meg erről az érintett pozíciójából, az mindig sokkal erősebb, és akkor tudjuk egymást erősíteni. De ide hozhatjuk az önkormányzatokat is, akiknek nagyon sokáig nagyon jelentős szerepük volt az oktatási rendszer működtetésében, ezt nagy mértékben elvonták tőlük, de szeretnének valamilyen módon egyrészt ebben segítségünkre lenni, másrészt pedig saját érdekeik is azt diktálják, hogy a területükön működő oktatási intézmények azok
ha lehet, jobban működjenek. És akkor, ha még egy picit jobban kiterjesztjük ezt az együttműködési kört, akkor egy picit már egy másik kérdést feszegetünk, tehát azt feszegetjük, hogy ez most egy ilyen együgyű mozgalom, Ezt vagy majd szélesebb. feszegetném a végén. Mit Igen, de hogy csak azt szeretném mondani, hogy vannak együttműködésre törekvések olyan területekkel, akik nem közvetlenül érintettek az oktatásban, hanem mondjuk ugyanolyan sérelmeket szenvednek el, és közben van egy felismerésük, vagy egy szolidaritásuk velünk, vagy kölcsönösen, a kultúra területéről, a szociális szféra területéről és az egészségügy területéről. Köszi, Kata, ez egy jó alapnak tűnik, és még vissza is fogunk erre térni Gordonnal is, meg aztán veletek is. Márti, ugyanez a kérdés, te hogy látod a lakhatási mozgalom különböző szereplőinek az együttműködését Magyarországon? Van ilyen, hogy egységes mozgalom, van egy közös identitás, van egy szervezőerő? Hát a problémaérzékelés az mindenképpen közös, sőt nem is csak tehát hogy mindenki a saját bőrén érzi ezt a dolgot. Az egy jövedelmi kérdés is, hogy hogyan viszonyul az átlagjövedelem meg az átlagos lakhatási költség egymáshoz. Tehát nagyon-nagyon sokan vannak, és akkor ezt így lebonthatnánk szintén csoportokra, akik nem tudják megfizetni a lakhatást, vagy ahol lehet lakni, ott nem lehet dolgozni. Ez mindenkit érint. Én nem gondolom, hogy van egységes mozgalom. Ez, ami a Józsefvárosi Bérlői Érdekvédelmi Közösség, ez egy helyi dolog, és az biztos, hogy alapoz azokra a megképződött tudásokra, ami mondjuk a lakhatási aktivizmusból származott. De hogy már abból is gondolom ezt, hogy egyáltalán az a dolog, hogy mi úgy tekintünk ezekre az önkormányzati tulajdonú bérlakásokra, mint egy emberi méltóságot biztosító, olyan megfizethető lakhatási formára, aminek a kiterjesztése és nem a lebontása lenne megoldás a lakhatási krízisre, az már egy olyan állítás, ami egy ilyen közérdeklődésre számot tartó dolog. Tehát, hogy most nagyon rossz állapotúak ezek, de nem afelé tartunk, hogy mondjuk meg akarná oldani a társadalom azt, hogy mindenkinek legyen biztonságos otthona, hanem nagyon elmegyünk az ilyen tömeges lakhatás, vagy az ilyen kényszerhelyzetek felé. Nem látok egységes mozgalmat ebben, és a mi, tehát a bérlőknek a szerveződése is, tehát hogy még nem elég erős, tehát nem tudott olyan tömegbázist építeni, ami a célunk egyébként. Tehát, hogy nagyjából közvetlenül 20 000 embert érint csak ebben a kerületben ez a dolog. Közvetetten sokkal többet, mert a szomszédaikat is, meg az egész környezetnek, a milliónek a meghatározója az, hogy itt ennyi bérlakás van. És 130 ilyen házból olyan 30-at tudunk most közvetlenül elérni, és a célunk az a következő évben, hogy mindegyik háznak megszervezzük a saját képviseletét, és ezeket összekapcsolva egy valós tömegbázist tudjunk csinálni. És ehhez az kell, hogy ajtóról ajtóra, embertől emberig, személytől személyig közvetlen kapcsolatban tudjunk lenni ezekkel az emberekkel. És ez egy ilyen tanulási folyamat, amelyben ezek a lakók vezetőkké válnak, és nem saját magukat tudják képviselni, és ez tényleg hosszú munka, és ennek még mindig az elején vagyunk, annak ellenére, hogy már évtizedek óta van ennek előzménye, de még mindig azt gondolom, hogy nehéz ebbe belefogni, mert ha mondjuk ilyen politikai szereplőknek azt mondom, hogy ebbe bele kell tenni 10-15 évet, és akkor lesz valami, akkor ettől megrettennek, mert a ciklusok ennél rövidebbek, de mégis ez a jövő, hogy személytől személyig, embertől emberig, és hosszú távon lehet építkezni, mert 20-30 évig is mondhatjuk, hogy de 10 év az túl sok, tehát már amúgy ott lennénk, ha elkezdtük volna.
Köszi Márti nagyon, és most jól fel is raktad azt a horizontra, hogy aki alulról szerveződő mozgalmakat épít, vagy annak legalább egy szereplőjét, az nem egy sprinter alkat, az inkább egy hosszú távfutó, igen, és hát a problémák, amikről beszéltek, sem olyanok, amiket nagyon rövid távon fogunk megoldani, és hogy egy ilyen nagyon elhivatott, de soha nem sziszifuszi munka szükségeltetik ehhez. És jelezted, Márti, hogy van egy ideje annak, amikor egyáltalán el lehet indulni más szereplők felé, adott szereplőnek is meg kell erősödni. Ugyanakkor, amit a Kata mondott, abból látszik, hogy vannak olyan területek, ahol már adott valami fajta rendszer, ahol a szereplők már tudnak egymástól, vannak egymással ad hoc kölcsönhatásban, amit a Béla mond, abból az adódik, hogy ez akár országok közötti is lehet, mégis ez még mindig nem ugyanaz, mint egy országos vagy akár nemzetközi hálózat, ami szervezetten, tervezetten együttműködik. Most főleg Gordontól kérdezném, hogy mi kell hozzá a közösségszervezés eszközeivel, hogyan tudunk idáig eljutni. It's a funny thing that we're told so often change is not possible, but when we do get an inkling that it is, we want it to happen immediately. So counteracting the virus that gets implanted in us to say change is not possible, shut up, be quiet, sit down, just mind your own business. And the virus that says if change has to happen, it has to happen immediately. I think, so I spent quite a bit of time over the last 5 years in Hungary. And it's been a blessing and a beautiful thing for me personally. And my grandparents were refugees from Lithuania and Moldova who fled before the Holocaust. And I was brought up with the basic idea that if you did not have power, your community and culture could be wiped out and your family could be killed. So power and how you build power and how you speak up against injustice was kind of baked into how I was brought up and why I became an organizer. And it's super inspiring to be on this panel. We've been following the teacher movement, including in the United States. We just had a great a victory of a teacher being elected mayor of Chicago, not as an individual, but as a leader in a social movement led by teachers, parents, and students. And really like that goes back to 10 years plus earlier, a decision by the Chicago Teachers Union to organize differently. So I think that's what I'm interested in, is how we rethink the ways in which we organize. So markers. So when I think about Faith in Action International and the movements we're building, they're about people. So the starting place is people. So I think about Faith in Action International as a movement of regular people who are working together to create change. Now we use organizations, we create organizations as vehicles, as tools to channel our power. We work on issues, but we are not issues or organizations, and we are not NGOs. So that, I think, is a starting place, is to really make a conceptual shift. And we do it all the time, where we sit around a room and we say, we're working on this issue. So it's true that we're working on the issue, but the reason we're working on the issue is that we're as people who are doing what people do, which is figure out how to make something which needs to change, how to make a change how to change something together. So that's the first place. Start with people and build movements and organizations of people. The second part of that is that we're working in a base building organizing tradition, which I think is not necessarily the tradition of organizing that at least in the sort of the way in which after the transition organizing came to Eastern Europe from the United States, and it's not the only source, but it came in a much more of a community development framework, local, and you can see, and this is true in the US, you name organizations, institutes, and centers,
But the shift that many of us have made in the United States, I've spent the past 20 years shifting this in my own organization, is a people's movement. So the idea that people are in motion together, not that we're just being helped by an organization. So the base building tradition starts with a base, so a defined constituency. And I met with, last night, a union organizer working with service workers. And what I loved about that conversation was that they were organizing in Hungary around the lack of toilet paper in bathrooms, workplaces that had no air conditioning and were stifling in the summer. So the organizing tradition of saying there is a base, a constituency, whether it's a workplace or a community or a public housing building, and there's a team of people who are responsible for organizing that base, leaders, volunteer leaders who are responsible for organizing that base, which means talking to every single family. So when we're talking about public housing organizing in the 8th District, it means a group of tenants who live in a building, who are leaders, who take enough time to build trust relationships with each other, share their stories, and develop enough common glue to say, we're going to organize our building, and we're going to be willing to try to talk to every single family in our building, or every parent who sends their kids to a school, even the people who don't agree with us. So we're really looking to build organizations that are led by ordinary people who are leaders, who are working in teams, who are responsible for building a base within a constituency, talking to everybody, bringing people who aren't already political, might not agree with everything I agree with or you agree with. It's not an ideological screen. It's really talking to people about what the pain is that they're experiencing, building those teams, and then creating structures for people to work together at larger levels. So always looking for, are we taking the time to train and teach and coach and support people to organize as a team of people, whether it's in a settlement or in an institution, any defined base of people, to really go and talk to everyone and then identify issues people care about and work on those issues. And then those issues become a vehicle to develop people's leadership, and then you work on larger issues. So yeah, I learned to organizing parents in public schools, and we worked on the quality of food, the safety issues of kids facing violence between home and school. Sometimes the teachers or the principal would say, well, you should be working on the education. And we'd say, we'll get there. But when you talk to parents, the thing that really upsets them is their kids are being fed food that's inedible. So we're going to start there, but we're not going to stop there. And then we'll build an organization that can work on education issues. So yeah, that's where I think that's a conversation about how you add up the pieces of a people's movement and build a mass base. It's not easy. Nem, tényleg nem. Nem könnyű, és most erről is kérdeznélek benneteket. Egyébként volt a Gordonnál egy nagyon érdekes jelenség, ami kicsit arra is tájénította a figyelmemet, hogy csúszkálunk megfogalmazásban. Mert amikor mi magyarországi mozgalomról beszélünk, akkor egyszerre gondolunk nagyon alulról szerveződő emberek, érintettek által összehozott informális szerveződésekre, meg olyan szervezetekre, az NGO szó hangzott el, tehát olyan civil szervezetekre, akik ebben a zónában mozognak, vagy ezen a területen dolgoznak. És mondjuk így leginkább az utóbbi években az is adott pontokon kihívást tudott jelenteni, hogy ez a két egyébként elég különbözőképpen működő entitás hogyan tud egymással lehetőleg minél kevesebb súrlódással, minél több előnyt kihozva a dologból együtt dolgozni. Most ezt csak rögzítem, hogy eddig azért picit össze-vissza érintettük mind a kettőt. Most így maradnék annál, ami az adott területeken nálatok most éppen a mozgalmat jelenti, és azt hiszem, hogy az a lakhatási mozgalomban inkább ilyen alulról szerveződő történet, a mozgalomban, meg az oktatási mozgalomban meg egy ilyen vegyes. Tehát vannak benne önszerveződések, meg szervezetek, vagy adott esetben szakszervezetek. Szóval,
hogy mik a kihívások most nektek aktuálisan. Mond Béla, ragadja a szót. Hogy alapvetően én azt gondolom, hogy a kihívások azok leginkább, ugye nagyon szépen elmondtad, hogy mik azok a módszertanok, vagy mik azok a keretrendszerek, amelyekkel az emberekkel együtt dolgozva, ügyeket megjelenítve, az emberek a központja a változásnak. Tehát az emberek azok, akik ezt viszik, és ők az érdekképviselői a dolgoknak. Alapvetően tehát azért látni kell azt, hogyha azt mondod, hogy közügy, akkor, és bármilyen ügy, akár helyi szintű, vagy akár országos jellegű, a magyar ember, és nem azt mondta, nem romákról beszélek, a magyar ember az nem fog csak úgy beleállni dolgokba, mert félti az állását, félti az egzisztenciáját, fél mindentől, ami a nyilvánosságban van, stb. És ennek ugye sajnos van hagyománya, tehát hogy egy olyan országban élünk, meg olyan országot örököltünk, amelyben az a demokratikus részvétel az mindig egy ilyen kihívás volt. Tehát az első ilyen nagy kihívás szerintem, és erről nem nagyon tanulunk az iskolákban sem, hogy mi az demokratikus működésnek a keretrendszere, miért fontos ez is, hogy egyáltalán ebben ez a mi hatalmi pozíciónk, ez mit tud jelenteni, mint állampolgár. Tehát ez innen eredeztethető szerintem az egyik ilyen kihívás, és szerintem ezzel nagyon fontos dolgunk van, akár az iskolarendszer kapcsán, hogy milyen natunk legyen, és abban milyen fajta oktatási tananyag legyen. De ugyanakkor fontos szerintem az is, hogy maguk az bármilyen jellegű civil mozgalmak az eredményeiket, a módszertanaikat, azokat a dolgokat, amelyeket elérnek, és ahogyan ezt elérik, ezt másokkal is megosszák. Tehát hogyan lehet jól együtt dolgozni mondjuk egy olyan borsodi településen romákkal, nem romákkal, ahol mondjuk a helyi kiskirályok, mondjuk akár a polgármester, akár helyi uzsorás, vagy a Fidesznek, vagy a bármilyen pártnak az alkirály, az gyakorlatilag fogja a helyi társadalmat, és nagyon nehéz ebben megjeleníteni, olyan formában részt venni ügyek képviseletében, ahogyan erről beszéltél. Mi ezzel küzdünk leginkább. A konzultáció maga egy kihívás, tehát hogy az embereket összehívni és azonos térben, időben, partnerségben megjeleníteni. Sokszor azzal kezdődik az egész történet, hogy évtizedes fájdalmak, sztorik jönnek elő, amiket nem beszéltek meg a helyi emberek egymással. Tehát akár romák között, romák nem romák között, és akár nem romák között is. Tehát, hogy nagyon-nagyon messze vagyunk szerintem attól, és attól függ, hogy miről beszélünk, mert Budapesten mondjuk van egy erős, meg városokban ez elég erős középosztály, amely most mondjuk akár az oktatási mozgalmak kapcsán is érti, hogy hol veszíthet, hogyha mondjuk nem áll bele, vagy ha beleáll, és akkor ezt mérlegeli mondjuk egy középosztálybeli ember, akár romáról, nem romáról van szó. De hogy alapvetően azokkal az emberek, akikkel mi dolgozunk az Egy Magyarország kezdeményezésben, tehát ezt említettem, hogy romákkal elsősorban, de nem romákkal is, mert hogy mi azt gondoljuk, hogy közösen tudunk mondjuk egy helyi ügyet kezelni. Ez egy fontos kérdéskör, és igazából mi azt eldöntöttük, hogy direktben nem involválódunk, nem állunk egy párt mellése, egy politikai párt mellése, akármilyen ügyről van szó, hanem mi azt mondjuk, hogy Pepsi Cola, Coca-Cola üljön le mellénk, és akkor ő adja, tehát a mi ügyünk mellé a szavát, az ígéreteit, és tehát nem fordítva. Tehát, hogy megfordítjuk ezt a helyzetet, és ezt úgy érjük el, hogy nyilvánosságban olyan beszélgetéseket szervezünk, fórumokat, amelyekben az ügyekről van szó, és nem arról, hogy akkor ő hogyan kerül hatalomba, akár ha választásokról beszélünk, akár helyiről, vagy akár országosról, és ezeket a nyilatkozatokat ügyek mentén is, és értékek mentén fogalmazzuk meg, és akkor emellé lehet politikusoknak állnia, vagy nem állnia, és akkor ennek mentén tud egy helyi állampolgár dönteni választásokkor. És akkor itt igazából a következő kihívás az, hogy amikor mondjuk ez az ígéret megtörténik, akkor a választások után az adott állampolgár vagy a helyi közösség hogyan tudja a számonkérést biztosítani. Mert ugye az, hogy mi választjuk meg mondjuk a tisztségviselőket, a politikusokat, az addig rendben van. De onnantól kezdve, hogy a számonkérés az hogyan van biztosítva demokratikus úton, az megint egy nagy kihívás, mert hogy itt is játszik az, hogy függőségi viszonyok és rendszerek állnak fenn.
És az utolsó, amit mondani akarok, aztán tovább passzolom, mert kihívásokat kérdeztél, az az, hogy hogyan lehet egyáltalán és ezzel többször beszélgettünk, tehát nem a kormányzatra gondolok, hanem már a társadalomra is, egy nem demokratikusan működő társadalomban, demokratikus úton elérni úgy eredményeket, hogy azt mondhassd, hogy a helyes utat követted demokrataként, és jól tudsz elaludni este, mert hogy nem csaltál, nem hátulról jöttél, hanem tényleg demokratikus úton vitted az ügyet mindenáron. Tehát egyáltalán lehet-e? Tehát elég-e egy tüntetés a Kossuth téren, vagy elég-e az önkormányzatnál, helyi borsodi önkormányzatnál mondjuk petíciót indítani és aláírásokat gyűjteni? Ezek számomra mindig olyan kérdések, amelyekben válasz az, hogy igen, tehát ezeket tanuljuk, ezeket ismerjük, ezeket a módszertanokat, ezek a demokratikus kereteknek a érdekképviseleti keretei. És nem arról beszélek, hogy forradalmat kell csinálni, lehet, hogy majd ez is eljön ez az idő, amikor majd odáig eljutunk, mert magyarok így 100-200 évente csinálnak egy-egy forradalmat, de hogy alapvetően bennem van egy nagy kérdés, tehát összességében, hogy hogyan lehet egy ilyen pólusúvá váló társadalomban demokrataként, civilként működni és eredményeket elérni. Igen, egy mozgalomnak ugye sokfajta szereplője lehet, most kifejezetten az érdekérvényesítőkről beszéltél, és hogy akkor az egyik legnagyobb kihívás valóban az a környezet, amiben élünk, tehát hogy egy autoritár rendszerben, vagy az adott területeink közül kifejezetten sokban elnyomó módon megjelenő rendszerben próbálunk valamit, aminek az eszközei azért arra vannak szabva, hogy a hatalom néha meghallja, amit akarnak az emberek szerintem, és az egyik legnagyobb kihívás az eszközök, a másfajta eszközöknek a keresése jelenleg. De Kata, mi a helyzet ugyanezzel az oktatási mozgalomban, vagy egyébként akár belső kihívások? Hát egyrészt csatlakozom Bélához abban, hogy most már lassan akkor eltelik egy 100-as, úgyhogy jöhet a forradalom, illetve fájlalom, hogy nem néztél ki belőlem alkatilag a rövid távfutót, de valóban azt gondolom, hogy ezt meg kellett tanulnom nekem személyesen, és mindazoknak, akikkel együtt dolgozunk, hogy itt egy ilyen hosszú menetelésben vagyunk benne. És ennek tehát az egyik legnagyobb kihívás az valóban az a hatalmi ellenszél, amiről most az imént szóltál, ezt itt fölírtam magamnak, és nem is csak egy ilyen ellentartás van, hanem egy kifejezetten bántalmazó hozzáállása a hatalomnak minden autonómia törekvéshez és minden kritikus megnyilvánuláshoz. A másik nagyon nagy kihívás pont egy olyan területen, mint az oktatási terület, ahol már az előbb felvázoltam, hogy milyen nagyon sokszínű, heterogén, nagyon sokféle csoportból áll össze az, amit most kívülről egy ilyen kb. Egységes oktatási ellenállásnak vagy mozgalomnak tekinthet az, aki érdeklődik, hogy itt nagyon-nagyon sok embernek a teljesen egyéni áldozatvállalása és beleállása kell ahhoz, hogy itt bármi működjön, és ezek az emberek elfáradnak, és a környezetükben megtapasztalják a rettenetes közönyt és apátiát, és nagyon nehéz mindig újra és újra indítani a motorokat. Most tényleg azt gondolom, hogy az elmúlt másfél év az egy kiemelkedő időszak az oktatási tiltakozásoknak, de úgy egyáltalán a magyarországi tiltakozásoknak, vagy mozgalmaknak, hiszen nagyon hosszan és kitartóan álltak bele szervezetek és egyének ebbe az ügybe. Nem szokott ilyen hosszan kitartott politikai pillanat létrejönni, általában hamarabb kifullad. De borzasztó nehéz ezt úgy túlélni, hogy ez, mint mondtam, rengeteg kockázatvállalással, áldozattal jár, és hogy nincsen közben kézzelfogható eredmény, sőt, éppen most ugye a szöges bakancsal próbálnak a torkunkra lépni, ez a
az eredménye annak a másfél évnek, amit letettünk az asztalra. Borzasztó nagy kihívás az, hogy azokat az egyéneket, akik aktívak szeretnének lenni, hogyan tudjuk becsatornázni egyes szervezetekbe, vagy bármiféle működő rendszerbe. Azt hiszem, hogy ezzel nem csak a tanítanék küzd, vagy az alulról szerveződő pedagógus egység, vagy a szülői hang, vagy a diákok mozgalmai, hanem a több évtizedes múltra visszatekintő szakszervezetek is, akik folyamatosan küzdenek azért, hogy legyen tagságuk, és hogy ezt meg tudják szervezni. Nyilván ehhez itt most kéne egy szociálpszichológus is ide mellém, aki elmondja, hogy ennek milyen magyarországi tradíciói vagy nem tradíciói vannak, amik megakadályozzák a szerveződést, vagy a szerveződésnek a hatékonyabb formáit. Amit még kihívásnak tartok, az, hogy amikor végre összeáll valami, összeállnak emberek egy ügy mentén, hogy akkor ezt hogy tudják kommunikálni az állampolgárok sokasága felé. Ez is egy viszonylag nehezített terep. Holott mondjuk pont az oktatás az tényleg annyira mindenkit érintő téma, hogy nagyon jó lenne, hogyha erről olyanok is értesülnének, és érdemben értesülnének, akik nem feltétlenül és közvetlenül érintettek. És akkor tudok csatlakozni ahhoz, amit Béla mondott, hogy nagyon sokakat a különféle egzisztenciális és egyéb félelmek bénítanak le. Ehhez is információ kell, hogy legalább azt el tudja az egyén vagy a kis közösség dönteni, hogy melyek a valós félelmek és melyek a képzelt félelmek, mi a valódi fenyegetettség és mi az öncenzúra, ahol már túl szabályozzák magukat. De azt gondolom, hogy van egy általános közöny, vagy szolidaritás hiány, vagy apátia is a társadalomban, ami nehezíti a szerveződést. Hát amit mi próbálunk, az mindenféle eszközzel megszólítani az egyéneket, valahogy becsatornázni őket. Ehhez vannak mindenféle módszerek, a levélküldő kampányok, a hírlevelek, a petíciók, de a fórumok szervezése, a különféle utcai és egyéb ilyen szimbolikus vagy demonstratív akcióknak a szervezése, az, hogy igyekszünk az érintetteknek segítséget nyújtani, és ezzel valamiféle bizalmat építeni, és pont a kommunikáció vagy az információ áramoltatás elősegítésére például létrehoztunk egy új médiumot is, ami most kezd felfejlődni, tehát hogy próbálunk mindenféle csatornákon eljutni az érintettekhez, illetve a választópolgárok sokaságához. Hát meg amit én még látok pont az oktatási mozgalomban, hogy azért tényleg egyre több szervezett együttműködés van, igen. Meg egyre több közös elképzelés a hogyan továbbról. Igen, és ebben nagyon érdekes módon, és akkor még mindig nem vagyunk benne a nagy képben, amit majd később akarsz firtatni, de hogy ebbe bejöttek olyan szervezetek is, akikkel nagyon jó együttműködéseink vannak, akik nem közvetlenül oktatásban érintettek, jogvédő szervezetek, közösségszervező szervezetek, akik más-más aspektusból tudnak beleszólni, és segíteni azt, hogy az oktatási mozgalmon belül dolgozó ilyen-olyan szerveződések azok jobban tudjanak működni. Igen, azt hiszem nagyjából ezek azok, amik szükségeltetnek ahhoz, hogy létrejöjjön a kritikus számú és szervezett tömeg, mert azt hiszem, hogy erről beszélünk. És ezt kicsit így biztatásnak is akarnám mondani magunknak, meg mielőtt még a Márti még sötétebbre festi a képet, hogy azért nekünk nem kell ám az egész társadalom, csak pont a megfelelően nagy része kell egyrészt, másrészt meg, hogy az elnyomás adott ponton a visályára fordul. Csak
Ebben reménykedem Mielőtt én hazamennek mindannyian, csak azt rögzíteném a tényeket. Márti, kérlek, a lakhatási mozgalom kihívásai, és az arra adott válaszok, jó, mert a kollégák egy picit... Igen, valami nagyon világosat mondok, és reménytelít most arra van szükség, ez a kihívás, jó? Oké. Szóval egyrészt jó benne lenni egy ilyen mozgalomban. Szóval ez egy reményteli dolog, nem? Hogyha az ilyen kapcsolati, és az emberek tényleg odafigyelnek a másikra, akkor ezzel meg lehet törni egy ilyen abuzív rendszert. Mert hogy ez egy ilyen nagyon durva faktor, hogy ha megtanultuk azt, hogy az erősebbik az hogyan tudja elnyomni, lenyomni a neki kiszolgáltatott felet, akkor ez igaz lehet a diákra, meg a tanárra, igaz lehet különböző konstellációkba, és az emberek nem tanulják meg azt, hogy hogyan kell egymással tisztelettel bánni. És ha a szerveződés, tehát a mozgalom olyan, hogy alapvetően demokratikus és jó benne lenni, akkor az nagyra fog nőni, mert egymást tisztelik benne az emberek. Tehát ez nagyon nehéz egy bérházban, ahol belső feszültségek is vannak, nagyon sok kiszolgáltatott, szegény ember mindenféle kiszolgáltatottságban, tehát mondjuk ez az anyaghasználatot is jelenti, ez különböző erőszakos helyzeteket is jelentett Józsefvárosban. Nyilvánvalóan őnekik megvannak a belső feszültségei is, de azt élik meg ezek a bérlők, hogy nem van, most már nincsenek egyedül, magukra hagyva, hanem együtt tudnak lépni, és ezáltal erősebbek. És azzal a mozdulattal, hogyha egy mozgalom az befektet időt, energiát abba, hogy az érintetteket képezze, ott történik egy személyiségfejlődés a mozgalom tagjai belül, ahogy telik az idő. Nem mobilizálásról beszélünk, ahol csak tömegeket viszünk ki egy-egy demonstrációra, hanem arról beszélünk, hogy ezekben a személyes beszélgetésekben azzal, hogy ott megjelenik a hatalomnak különböző forrásai szerint mondjuk többlet információ, egy képesség, egy új tapasztalat, hogyan lehet különböző pozícióban levő emberekkel tárgyalni, beszélni, mi visz sikerre. Azt élem meg én is ebben a mozgalomban, hogy érdemes tisztelni azokat az embereket, akik ott laknak, és nyilván sok roma ember tagja ennek a közösségnek, itt a bérlői érdekvédelmi közösségre gondolok, és sok olyan ember, akinek nincsen magasabb iskolai végzettsége, vagy nem szokott ahhoz hozzá, hogy így körbeülünk, beszélgetünk, megbeszéljük, leírjuk, hogyan kell a sajtóval beszélni, hogyan kell megszólítani a különböző tisztségviselőket. De ebben, ahogy telik az idő, gyakorlatot szereznek. És az egy nagyon szép dolog, amikor így kihúzzák magukat, és megmernek szólalni egy ilyen nagyon feszült helyzetben. És a demokrácia, ez tényleg ezek az alapjai, hogyha az embereket megtanuljuk felépíteni, képezni, és az önbecsülésük így kibontakozik. Köszi, Márti. Hát mindenképpen reménytelőbb, mint az előtted szólók. Hogy Gordon, arra kérlek, nyilván nagyon hasonló kihívásokkal találkoztok ti is. Mert ez nem egy földrajzi kérdés, hanem annak a kérdése, hogy ellenszélben dolgozunk-e, vagy nem. És ti is ellenszélben dolgoztok. Tehát, hogy milyen a hatalomnak a természete, valószínűleg nálunk 1-el, 2-vel, 3-mal elnyomóbb, de ti is csomó olyan államban dolgoztok, ahol komoly erőfeszítéseket tesznek emberek elnyomásáért, vagy azért, hogy semmilyen módon ne érvényesülhessen a népakarat. Hogyha átvinnél minket abszolút a válaszoknak a mezejére, azért azt hiszem hálásak lehetnénk, hogy adottak ezek a kihívások, mit lehet velük kezdeni egy elnyomó közegben? Yeah, I don't want to underestimate the structural challenges of building people power in Hungary. So there are really serious challenges structurally. I don't think it's an accident that Marta is a pastor, and I can see we spent last weekend in a retreat with the leading public housing tenants in the 8th District organizing effort, and
while that is not a faith-based effort, clearly these are people of faith who are trusting each other in part because they're working through and with a pastor in a setting that has a spiritual dimension. So I think that's really important, even if you're wearing the hat of the housing organizer, these things are interconnected. What Bela said, I think, is the starting point, which is the pain. You said in some of the questions ahead of time, like, what is the energy that is the source of this mass movement building? And it is the pain people feel. And it is not only the pain of, I can't afford to buy the groceries that I need, like my money runs out before the month runs out. Or I send my child to a school, a kindergarten that is inclusive, but then the only options for elementary school are not inclusive and not quality. So that kind of pain that people feel needs to be the energy, but it's also the pain of not feeling like you have control over your life. It doesn't need to be political, but I really think we have to start there. So a practice, just on a very concrete level, is that we really encourage, obviously in circles and not in rows, so as an organizer, but really like start out with people sharing their stories. Like if there's one shift that we could make around the world and get away from the NGO culture, is that we begin any meaningful activity together by pairing up and sharing our story. Who are you? What's motivating you? It doesn't need to be complex. We have amazing data that says if you do that, more people will come back to the next meeting, people will take on greater leadership. It's really the human part that we have to recenter. Hungary has a great history of people in motion. I really think the movement timeline, the movement resource building, the movement building resource that School of Public Life and CEU have worked on that allows different movements to tap into their own Hungarian movement is a huge resource. This cannot be some country bringing some approach to another country. And we've really designed this international learning exchange to not be that somebody has the answer. It agitates to hear other stories. El Salvador is a country that we spent a lot of time organizing in and building organization. Marta had a chance to come on a delegation of people from 7 different countries to El Salvador. And I'm not saying that you can do this, but I think as like a clarification of what we're aiming for, the El Salvador Faith in Action organization, which is 15 years old, over the last 2 to 3 years, as El Salvador has become more and more authoritarian, they've built out 130 teams of local residents who meet in 130 communities across the country. They meet every week. We had an interesting conversation over the weekend. How often should the teams in each house meet, each public housing building meet? Should they meet every month, every 6 weeks? Marta, who's a good organizer, said, and a pastor, meet every week. Now that's a hard ask, right? But it creates culture. And really, if there are forces that want to sell off, that in a different context would sell off the public housing and push Roma people and working people out of Budapest, then if you're serious about it, you say, yes, we're going to meet every week. So El Salvador, those teams meet every week. Their job is to organize their communities around local issues. Water, sanitation. You know, I'm guessing that there are parts of Hungary where the issues are not that different. Health clinics, schools that are housing units that aren't moldy. So meet every week. And then once a month, everybody in the county or the department comes together, the primary and secondary leaders. So the top leaders meet together to share what they're doing. And then every other month, they meet nationally, share what they're doing.
This is not top-down mobilization. NGOs have a role to play, but if we're talking about building a mass base, we need to do it from the bottom up. People have to have a chance to share what they're doing, learn from each other, have the experience of sitting down with their mayor. The super transformative experience for a group of people who've gone out and listened to everybody and identified what their priority is, to go sit with the mayor and say, hey, we'd like to understand who's making these decisions. Don't take that away from people by mobilizing them. That's the key thing. And we're seeing this all around the world, that the NGO kind of like, well, we have a good progressive idea and we're going to mobilize people into it. And we'll send out emails, and we'll do petitions. Those are tools, but they cannot replace bottom-up building. And what you end up with is the perception that this is a judgmental movement, that it looks down on people. So we have to be honest about this. If we don't want a movement that stands up for democracy, but feels like it's telling people what to do, or it's judging them if they don't use the right words or speak the right way, if they're not whatever we expect somebody to be like, then we're going to build a movement that doesn't have the popular base that it needs. So beginning with the people who are most oppressed, beginning with Roma, like your point, Bella, is just so important, that the beginning with Roma and the experience of Roma doesn't mean ending there, but if we anchor a democracy movement in the experience of Roma families, then that will be a successful democracy movement, because one, it will deliver for real, and it's in touch with the pain that Hungarian working people and working poor people are feeling, whether they're Roma or not. We have to bring that pain much more centrally into the movement. So these things will not solve everything. They're not magic potion, but it's like anchor in that. So that's my blessing for for the work, that we really like find the humanity of it. A lelkesítő részt megugrotta a Gordon, ami azért is jó, mert közben jelzik a szervezők, hogy sajnos lejárt az erre a panelre magunk közt szánt időnk, úgyhogy akkor az a kérdésem, hogy beharangoztunk, hogy fogunk még róla beszélni, hogy milyen helyzetek vannak, amikor egy ügyre összeállt mozgalom egy elnyomó rendszerben, abban a helyzetben találja magát, hogy hirtelen az egész rendszer ellen kellene mennie, van ez a nyomás belülről, van ez a nyomás kívülről, mentsetek meg minket, erről most nagyon sokat már nem fogunk tudni sajnos beszélni, viszont a közönségnek van 15 percben lehetősége feltenni kérdéseket, akár erről is, akár másról, bármely résztvevőhöz. A kollégák segítenek a mikrofonokkal. Köszönöm. Igazából én nem szoktam szerepelni, meg elnézést kérek, ha egy kicsit botlatozom. Hát igazából az elnyomottokkal kapcsolatban annyit szeretnénk megjegyezni, hogy itt Magyarországon, itt Európában a legelnyomottabb népcsoport a cigányság. Marxnak a négyzeteit nézzük, gondolatait, hogy az elnyomás arcai, az mind érvényesül a hazai cigányságra. És hogy mi, hogy szerveződünk meg, keressük, kopogtatunk, mi tényleg kopogtatunk. De hát nem nyitnak ajtót. Tehát itt igény van a gyűlöletre, a rasszizmusra, az elnyomásra. Ez a magyar társadalom ilyen. Kész, ennyi. Önök nem igazán tudnak mit tenni. Tehát ez egy jó kezdeményezés, meg örülünk a közös összefogásnak, meg a közös gondolatiságnak, amit most itt megosztunk, de kimegyünk, aztán mi történik? Semmi. Tehát itt már 30, ha csak 30 évet megyünk vissza az időbe, a cigányságot nézve, hát menjenek le egy kis településre, hogy milyen
fajta elnyomás, kirekesztés, milyen fajta éhezés, tehát ez az életszínvonal, amiben élnek, és mégis belenyugszanak, beletörődnek. Nem csak a tudatuk van elnyomva, hanem minden szinten el vannak nyomva. És lehet mondani olyat, hogy ha ide jött az úriember Angliából, hogy WC-papír nincs az egyik kerületi házban, vagy nem tudom milyen társasházban. Ez nem ez a probléma. Itt kezdődik a probléma. És a magyar társadalom meg igényli ezt a fajta. Tehát Orbán Viktor egy jó szociológus. Tehát ő azt másolja, azt klónozza, ami a magyar társadalom. Tehát a társadalmi akaratnak megfelelően hozza a döntéseket. Ennyi. Köszönöm szépen. Én csak egy fél mondatot mondanék erre, és aztán átadom a Bélának, hogy abszolút igazat adok, tehát a legsúlyosabb probléma, és hogy itt találkozik a roma mozgalom és az oktatási mozgalom, mert hogy ez egy nagyon hosszú távú edukációs kérdés. Tehát, hogy ahhoz, hogy ez megoldódjon, nyilván még minden más, tehát szociális, lakhatási, településfejlesztés, akármi, de hogy nagyon komolyan át kéne gondolnunk azt, hogy milyen oktatási rendszert adunk, és annak milyen tartalmakat adunk, és hogy hol ki mihez jut hozzá. És akkor itt találkozik ez a probléma, és hát nem akarok illúziókat kergetni, szerintem, ha most elkezdjük a szuper oktatási rendszert, amiben külön hangsúlyt teszünk arra, hogy a romák elnyomásának a problémáját kezeljük edukációs eszközökkel, akkor egy ilyen 20-25-30 év kéne ahhoz, hogy itt valami elkezdjen megtörténni. Most kéne elkezdeni. Én csak egy mondatot szeretnék hozzád mondani, hogy ez az a történet, az a fájdalom, amiről a Gordon beszélt, hogy ezeket a történeteket kell egymással megosztanunk. És köszönöm, hogy ezt mondtad, mert ez a katalizátora annak, hogy itt valós cselekvés és változásra szerveződjünk. Én is köszönöm, hogy mindezt elmondtad. Alapvetően ennek az országnak a mi szempontunkból, tehát romák szempontjából az egyik ilyen nagy rákfené az a cigányellenesség. És ugye erről nem beszéltünk, meg keveset beszélünk, hogy ez mit tud jelenteni. És ugye direkt módon ugye te a társadalomról beszéltél, hogy milyen egy hétköznapi roma embernek az élete, vagy milyen tud lenni, vagy milyen nem tud lenni. És ez nem csak szegénység kérdés, hanem alapvetően ugye az, hogy hogyan pozícionálja, vagy milyen pozícióba gondolja saját magát mondjuk egy roma ember. Tehát, hogy egyelőnek gondolja magát mondjuk egy nem romával, tehát itt kezdődik mindjárt a probléma. És ugye ez onnan jön, hogy az adott településénől nem roma, azt gondolja a roma ember, hogy ő kevesebb. És ezt feloldani, tehát a reménységet megtalálni ebben, vagy magát a düht, tehát ami benned is van, ez egyszer ez a fájdalom, meg ez a düh is, ez lehet katalizátor, és kell is, hogy legyen. És vannak olyan elgondolások, hogy tényleg itt van az, hogy most elég, és ettől, tehát ez is mondtam azt, hogy a demokratikus keretrendszer elége ahhoz, hogy mondjuk a romák számára fontos ügyeket, vagy egyáltalán a mi létezésünket megkérdőjelező, nem tudom, teóriák, gyakorlatok, mindennapok, ezeket lehet-e kezelni demokratikus úton egyáltalán. Tehát, hogy én 43 évesen azt látom, hogy vannak eredmények, amelyeket egy adott közösségben lehet építeni, és szép eredmények, és jó példák, de ez a magyar társadalom nem tud megváltozni. Tehát ez a társadalom jelen pillanatban ott tart, hogy maga sírját ássa. Tehát a közös sírjunkat ássuk. És hogy pozitív dolgot mondjak, én azt gondolom, hogy ezen túl, meg azok a lehetőségek, amikről beszélsz te is, István, azok lehetnek, hogy egy-egy helyi szinten megfordítani ezt a gondolkodást, és ezekből lehet építeni. Tehát országosan én most jelen pillanatban nem látom ezt a lehetőséget, helyi szinten igen, és ezekben lehet eredményeket elérni. És az utolsó dolog az, hogy azon túl, hogy
hogy a hatalom, ugye azt gondoljuk, hogy ez csak a Fideszről szól, vagy erre a mostani kormányzásról, nem. Tehát az összes olyan politikai pártról, gazdasági szereplőről, akik hatalommal rendelkeznek, ott van a cigányellenesség, és ez egy közös feladatunk kéne, hogy legyen, hogy ezzel ellen küzdjünk, és felismerni azt, hogy ez egy probléma, és nem úgy, hogy akkor csak a nem romákra várni, hogy majd megmentsenek minket. Tehát nekünk romáknak is ebben feladatunk, szerepünk kell, hogy legyen. Hiszek abban, hogy van abban az országban egy erős roma középosztály, nagyon kevesen vannak, de őket kell megtalálni, őket kell behoznunk, nem a legszegényebbeket, a legelesettebbeket, hanem a roma középosztályt kell végre kimozdítani abból a rejtőzködő állapotából, amivel azt gondolják, hogy egyénileg túlélhetnek. Az előző panel végén volt egy kérdés, hogy hogyan emlékeztetjük magunkat az eredményekre. Mert azért ez nagyon-nagyon fontos. És a hétvégénken ilyen önképző bérlői hétvége volt múlt hétvégén, és akkor az egyik bérlő azt mondta, hogy de hát úgyis minden veszve, nem érünk el semmit, itt soha nem változik, semmi rossz, minden nagyon rossz. És hát akkor amúgy én dühös lettem nagyon, mert de mondjátok meg, mi változott? És akkor tényleg vettük a filctollat, és fölírtuk őket. És megállapítottuk, hogy igen, az új tagoknak is, akik most vannak itt először, újra, és nem szabad ezt megunni, föl kell írni, hogy megváltozott a vagyonkezelőnek a vezetése, és most akkor lesznek házképviselők, és akkor most kettős, nem tudom, műszaki átvétel lesz, és a lakók naplózhatják az ilyen konstrukciós hibákat, és így tovább, pontról pontra. És ezek picike dolgok igazából, de ezek a győzelmeink, és ha még magunk sem emlékszünk rá, mert 2 hét alatt elfelejtjük, akkor belezuhanunk ebbe a nem történik semmi életérzésbe, ami nem igaz. Úgyhogy emlékeztessük magunkat. Újfent jelzik a szervezők, hogy már erre a részre is nagyon kevés idő van, és azért még legalább valaki másnak szeretném megadni a lehetőséget, de azért hadd mondjak még én is neked 2 mondatot, hogy bocs, hogy nagyon köszi, hogy nem hagyod, hogy a felszínt kapargassuk csak ilyen egyébként a műfajból a legjobb rendezvényen, ahol hát most tényleg, tehát, hogy akik szervezik, akiket hívnak, azok olyan attitűddel vannak jelen, úgy dolgoznak a mindennapi életükben, hogy partnerként kezelik az embereket, akikkel dolgoznak, meg akikért dolgoznak, és mégis azért ez egy olyan konferencia, ahol itt ülünk jellemzően fehér középosztálybeli emberek. Szóval nagyon kösz, hogy rángatod a csengőt, hogy ez így nem annyira oké. És akkor most nem fogjuk tudni sajnos megadni a receptet, vagy hogy a recepthez a hozzávalókat legalábbis, de hogy a célkitűzésre szerintem biztos, hogy az, akármilyen rendszer ellenes mozgalomnak, ami tehát mélyreható változásokat akar, hogy annak osztályokon átívelőnek, és etnikumon átívelőnek, tehát romáknak és nem romáknak közös otthonát kell, hogy biztosítsák a jó mozgalmak ilyenek. Befejeztem. És akkor, hogy még kérdés valakinél. Mondhatom? Igen. Hallani? Jó. Lesz 2 kérdésem is, de előtte. A környezetünk, természetünk megvédése, mint nemes cél, már elég régóta rávette a civil szervezeteket arra, hogy országos hálózatot képezzenek. Tehát Magyarországon több 100 zöld civil szervezet rendszeresen évente egyeztet egymással. Tehát azt már megtanultuk nagyjából, hogy hogyan kell a környezetvédelem érdekében országos hálózattá alakulni. Valamennyire megtanultuk. De egyáltalán nem tudjuk azt, hogy hogyan kell ezzel a nagy szervezettel eredményt is elérni a kormányzati ellenszél ellenében. Ezt nem tudjuk. Hogyan kellene csinálnunk? Pedagógiai párja ennek. A Tördei Kata által képviselt tanítanék mozgalomnak egy csomó testvére is van, amelyek szintén a
az iskolarendszer problémáját szeretnék megoldani. Van egy civil közoktatási platform, amelyben 60 pedagógiával, iskolarendszerrel foglalkozó civil és nem civil szervezet próbál együttműködni az oktatásügy javításán. Tehát azt már valamennyire megtanultuk, hogy kell a pedagógiai célok érdekében országos hálózattá szerveződni. De azt nem tudjuk, hogy ez az országos hálózat hogyan tud eredményt elérni a kormányzati ellenszél ellenében. Tehát tulajdonképpen a kérdésem az, hogy és akkor ezt hogyan kellene csinálni? Az is ilyen egyszerű legyen, azt szeretném kérni. I'm sorry. I want to thank you all for telling the truth. It's the truth when you talk about your pain and your frustration and your sources of meaning and joy. And sometimes those things are hard to keep in the same room. And you all told that truth. And so my suggestion is that's how we take care of each other, is by telling all of that truth and letting it be in the room. So thank you. Köszönjük mi is. Akkor azt kérik, hogy mondjam azt, hogy nincs idő. Nagyon, nagyon röviden kérném szépen, hogy föltegyétek azt az utolsó kérdést. Igen. Én csak annyit szeretnék mondani, én a roma vezető úrhoz szeretném intézni a szavaimat, hogy érdekes módon, amikor én gyerekként Kőbányán születtem, semmi gond nem volt a roma gyerekek, a magyar gyerekek és különböző gyerekek között. Mi összeverekedtünk, akkor nem azt mondták, hogy a magyar veri a romát, vagy a roma veri a magyart, összeverekedtek valamiért és kész, a szülők megbeszélték, ennyi. Szerintem ezek kérdés egy kicsit politikailag direkt van szítva. Azért, hogy ne jöjjön össze a magyar nemzeti egység. Én ezt látom az egészben, inkább innen kellene megközelíteni, és mivel 3 országban lakom, Görögországban éltem 5 évet, és Svédországban élek 30 éve, és Magyarországon. Összevetettem mindenhol a cigányságnak a helyzetét, és ők úgy látszik, egy problémájuk van, hogy nem is akarnak integrálódni a nemzetben. Ez meg egy másik kérdés. Jó, ezt most egy kicsit ilyen, hogy mondjam, szándékoltan barátságtalanul fogom ezt lekezelni, ezt nem fogadjuk el. Ne haragudj. És viszont az előtte levő két kérdésre, ha bárki szeretne és tudna válaszolni, különös tekintettel a mit kell csinálni, hogy megdőljön ez a hatalom, vagy hogy ezzel a hatalommal mit lehet kezdeni. Erre a kérdésre, ha valaki 40 másodpercben tudna válaszolni, azt még meghallgatjuk. Az én válaszom az, hogy dolgozni kell. Nekem kb. Ugyanez, tehát nem tudom, próbálkozunk, csináljuk. Akkor azt hiszem, hogy a pillanatnyi szélcsendet kihasználva gyorsan lezárjuk ezt a panelt, mert nagyon túlfutottunk. Nagyon köszönjük a figyelmet, és különösen a meghívott vendégeknek, hogy nagyon jókat mondtak most akár optimista, akár a pessimista hangvételben, és Tessának még átadnám a... Köszönjük, és akkor a következő beszélgetés, az ugye megyünk tovább még mindig a hogyan történik a rendszerváltás. Most először beszéltünk a tömeges szerveződésekről, és a következő beszélgetésnek az a címe, hogy közös hatalmunk, közösség és politika, hogy hogyan lépünk át a közösségi szerveződésből a politika világába, és mondj egy időt, hogy az mikor kezdődik. 40-kor, csak nem tudom, mi 16:40-kor kezdődik. Akik online követik, ugyanezen a linken lehet folytatni a követést, és a többieknek pedig kávészünet van ugyanott fönt a regisztráció mellett. Sütike, kávé, tea, köszönjük.
Szép délutánt kívánok mindenkinek. Reméljük, hogy lassan a többiek is megérkeznek a kávészünetből. Én Bálint Mónika vagyok, a Civil Kollégium Alapítványnak az ügyvezető igazgatója, de ma én leszek itt a moderátor a következő beszélgetésben, ami átível direkt ebben a politikai szervezés irányába. Az előző beszélgetésekben már nagyon sok kérdés érkezett ezzel kapcsolatban, hogy hogyan lehet alulról szerveződő közösségeket bevonni egy politikai változásba, és most oda jutottunk el, hogy nagyjából direkt politikai célokat megfogalmazó szervezetekkel fogunk beszélgetni. Előzetesen annyit szeretnék mondani, egy kis technikai kérés, hogy most sajnos nem lesz annyi időnk a kérdésekre a végén. Viktornak el kell mennie, mert ahogy azt tudjátok, itt a szomszédban, a Kossuth téren már zajlik egy tüntetés, amiben az én munkatársaim és a Viktor munkatársai is aktívan részt vesznek, és majd este 10-ig tart elvileg, úgyhogy várunk titeket is a konferencia után, hogy gyertek velünk. És akkor a beszélgető társaim Csepregi Dávid a Szikra mozgalomtól, Tina Tomsics a Március 8 Kutatóintézet alapító igazgatója Szlovéniából. Tomsics, no? Jó, te csak a tagja, nem igazgatója. Jó, that's good. We appreciate everyone, of course. Na, tehát, hogy a Március 8 Kutatóintézet alapítója, Dorán Sránca az Isaiah és a Faith in Minnesota-nak a vezetője, és Szalóki Viktor az AHANG hálózati koordinátora, és a fő témánk tehát az lesz, hogy hogyan lehet a közösségeket bevonni a társadalmi változásba, politikába. És akkor az lenne a kérdésem hozzátok, hogy röviden mutatkozzatok be, és meséljetek arról is a közönségnek, hogy mik azok a főbb témák, amik mellett szerveződnek a szervezeteitek, és hogy hogyan vonjátok be a helyi közösségeket ebbe. Oké, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én Szalóki Viktor vagyok, az AHANG munkatársa, az AHANG hálózati koordinátora. Maga a szervezet az 2018-ban jött létre, most vagyunk 5 évesek. Szerintem bízom benne, hogy egyre többen ismerik már az AHANG-ot. Egy progresszív kampányszervezetként működünk. Talán legtöbben egyrésztről onnan ismerhetnek minket, hogy van egy petíciós platformunk, ahol bárki indíthat társadalmi, közéleti kérdésekben petíciókat, illetve a másik oldal, ami felé pedig egyre inkább kezdünk nagyobb hangsúlyt fektetni, az pedig a helyi szintű érdekérvényesítés, ami egyrészt talán jelentkezett már korábban több nagyobb projektünkben. Szerintem az valószínűleg nem ismeretlen számotokra a 2021-es előválasztás, amit az AHANG szervezett nagy részben, több társadalmi és politikai szereplővel együtt. De az elmúlt időszaknak egy kiemelt fontosságú projektje volt, hogy elkezdtünk egy országos építkezést, egy országos hálózatépítkezést, amelynek egy nagyon fontos lépcsőfoka, hogy helyben tudjunk olyan csoportokat, aktivista csoportokat létrehozni, akik egyszerre képesek helyi ügyekben összefogni, és egyszerre képesek országos ügyekben összekapaszkodni és közösen cselekedni. Maga a szervezet, ha ez már így kérdés volt, a fő ügyek, vagy mik azok a fő témák, amikkel foglalkozunk, az talán abban egy kicsit nehéz megválaszolni, hogy nem egy ilyen one issue szervezetként működünk, akiknek van egy konkrét témája, mint például az oktatás vagy a környezetvédelem, hanem rengeteg olyan ügyet próbálunk felhangosítani és láthatóságot adni neki, ami egyrészt fontos társadalmi üggyel bír, és úgy gondoljuk, hogy az fontos, hogy eljusson a döntéshozókhoz, illetve a politikai szereplőkhöz is. Okay.
Again, my name is Doran Schrantz, and I am the director of a community organizing organization in the state of Minnesota in the United States. I have been organizing in Minnesota for 21 years, and I have been doing community organizing in the United States for about 25 years. So it is a marathon, not a sprint. So our organization focuses on building state-level power. So in that case, when I say the word state, I don't mean that as an abstract concept of the state, but literally the state of Minnesota. And building over time, our frame is building a multiracial democracy in Minnesota and an economy where every person can thrive. So that means that we work on issues and with constituencies. So we're an organization of multiple bases. So the way Gordon was earlier talking about how we think about bases, we have a very significant base of early learning centers and childcare centers to work with childcare workers. We have a base of college students and young adults who predominantly rent in apartment buildings. We have a base of East Africans, so we're the largest population of Somali refugees live in Minnesota outside of Somalia, and are predominantly Muslim. So we have the Muslim Coalition of Isaiah. We work in rural communities, and we work with faith institutions, Christian faith institutions. We also organize a project called Black Barbershops and Black Congregations Cooperative. Barbershops are community centers in the Black community in Minnesota and most of the United States. So we think of ourselves as an alignment of constituencies and bases fighting for a multiracial democracy and inclusive economy. In the United States, there has never been a multiracial democracy. There are democratic elements, but there has always been a fight to make that include Black Americans, immigrants of color, LGBTQ people, women, poor people, and the state, and I mean that in the abstract sense, the state has excluded and oppressed people systematically throughout the entire history of the United States. So number one, we're fighting for a multiracial democracy, and number two, the United States, because it is hyper-capitalism, does not have a public sector that is strong. So transit, childcare, schools, healthcare, any kind of social services, it is a constant fight to expand access to those kinds of public benefits and build a public consciousness that there should be public investment in those things. So that is, we focus on organizing constituencies for power to produce multiracial democratic power, to expand the public sector and public benefits for working people and all people in Minnesota. Sziasztok, én Csepregi Dávid vagyok, a Szikra mozgalom egyik alapító tagja. A Szikra az egy baloldali politikai közösség. Igazából gyakorlatilag a mesdjéjén mozgunk a civil társadalomnak és a politikai pártoknak. A legtöbben valószínűleg a Jámbor András választási kampányakor hallottatok rólunk. Ez 2021-ben indult az előválasztással, amiről már itt esett szó, és utána folytatódott a tavalyi hivatalos választási periódussal, aminek a végén Jámbor András képviselőjelöltünk bekerült a parlamentbe. Alapvetően a Szikrában olyan emberek vannak, akik számára fontos a társadalmi igazságosság, a környezetvédelem, a dolgozói jogok és a dolgozói érdekképviseleti intézmények megerősítése, az olyan társadalmi intézmények erősítése, építése, amelyek stabilá tudnak tenni egy demokráciát. És azt hiszem, hogy amikor így a helyi kérdésekről beszélünk, vagy arról, hogy hogyan vonjuk be a helyi közösségeket a munkánkba, akkor szerintem csak így érdemes elmesélni azt, hogy hogyan alakult maga a Szikra, ami 2012
2009-ben az önkormányzati választások előtt nem sokkal, különben ilyen 2 hónappal realizáltuk azt, hogy itt az idő arra, hogy a baloldali szubkultúrának egy része részt vegyen a politikai küzdelmekben is. És azért is, mert hogy azt gondoltuk, és ennek a szervezetnek a Szabad Budapest volt még a neve, kicsit később váltottunk Szikrára. Tehát, hogy azt gondoltuk, és azóta is azt kíséreljük meg, hogy hogyan lehet a politikai választási kampányokat taktikai céllal felhasználni arra, hogy olyan közösségeket, olyan intézményeket építsünk, amelyek túlmutatnak a választási politikán, és amelyeknek a célja az nem szimpla államintézményen belüli hatalomszerzés, vagy pozíciók szerzése, ez is egy nagyon fontos célja, de egy szélesebb körű társadalmi hatalom felépítése. Ezekről az eszközökről még fogunk valószínűleg beszélni, és még gyorsan a helyi közösségekről, hogy ez a fajta ilyen beágyazódás, amik 19-ben elindult, és aztán folytatódott a Ján Bor András kampányával, igazából számomra egy nagyon jó bizonyítékot adott arra, hogy ma Magyarországon pont a civil társadalom és a politikai szféra közötti mezőben óriási energiák szabadulnak fel ilyen választási kampányok alatt, amiket csak úgy tudunk igazából maradandóan felhasználni, hogyha ezeket az energiákat megszervezzük és becsatornázzuk a társadalmi hatalom építésébe. Hi, my name is Tina and I'm a member of Program Board of the Institute 8 of March. At our core, we are a feminist organization that was formed 6 years ago, and the first campaign we did was a Me Too campaign in Slovenia. We wanted to reach different people. We wanted to include stories about sexual abuse from a variety of people. We wanted to hear different voices. And when we did the Me Too campaign, we later analyzed the stories we received, and on that base, we were able to redefine sexual violence and rape in Slovenian law to a yes means yes model. And later on, we won 2 referendums, one against water privatization and one which helped remove political influence from public broadcaster. And we were also the organizers of the biggest Go Out and Vote campaign last year, and for the parliamentary elections. And through that campaign, in the election, we changed authoritarian government. Our way of integrating community is that with each campaign, we try to connect with different people. We try to include as many voices as we can. And with every campaign, we try to make our base of volunteers or our community bigger. So that's maybe just introduction. Thank you very much. Köszönöm, és akkor a következő kérdés, 2 kérdés egy picit összevonnám, hogyha lehet, bár tudom, hogy készültetek jegyzettel, de azt a trükköt akkor próbáljuk ki, hogy mert az előző beszélgetésekben többször felmerült az, hogy mi az, ami megmozgatja az embereket, mi az, ami mentén lehet mozgósítani az embereket, és itt 2 dolog állítható akár szembe is egymással. Az egyik az, hogy a saját érdekeik, hétköznapi ügyeik mentén, a másik az pedig, hogy különböző értékek mentén vonjuk be őket. És akkor ebből következik a 2 kérdésem. Az egyik, hogy milyen szerepe van az értékeknek a mozgósításban, az emberek bevonásában, aktivizálásában a ti szempontotokból, és ementén viszont mit lehet tenni azért, hogy egy nagyon sokféle emberekből álló politikai szerveződés jöjjön létre, tehát hogy különböző társadalmi osztályú, életkorú és hátterű embereket is be tudjatok vonni. Köszönöm szépen. Ez
egyébként szerintem a legnehezebb része megválaszolni ezt a kérdést, az pont, amit a végén mondtál, hogy amikor van egy szervezet, és lehet, hogy most egy kicsit csatlakozva, amit Dávid is mondott, az ott talán még inkább nehezebb, amikor itt a civil társadalom és a politika, vagy én inkább amúgy a civil társadalom és a pártpolitizálás határán lévő, vagy ebbe a szürke zónába lévő térben gondolkodnék, hogy ott hogyan lehet megszólítani, az szerintem az egyik, ami nagyon fontos, az, hogy legyünk magunkkal szemben is abban reálisak, hogy legyen egy nagyon pontos üzenetünk, amit át szeretnénk adni. És ezeknek az üzeneteknek, ezeknek olyan valódi értékeket kell tartalmaznia, amit egyrészt mi magunk a szervezet is vall, és ezt egyébként át is tudjuk adni, és el is tudjuk mondani, hogy ez miért fontos. És szerintem ez azért is kiemelt jelentőségű, mert az elmúlt időszakban, nem tudom, az elmúlt években is azért nagyon könnyen szoktak röpködni azok a szavak, mint szolidaritás, meg összefogás, meg együttműködés, meg sokszínűség, és egy ponton pedig, amikor odaér a gyakorlat, hogy valamit kellene is csinálni, ott ezek a szavak egyszerűen így eltűnnek, és már csak ilyen jelmondatok vannak, de így a valódi mögöttes tartalom, hogy ezek mik, azok nagyon sokszor így elvesznek, vagy elhalványulnak. És szerintem az egyik legfontosabb feladat az, hogy azok az értékek, amiket mi, mint szervezet vallunk, ezeket képesek legyünk átadni a mozgósítás során, és képesek legyünk arra, hogy akiket el szeretnénk érni, és be szeretnénk vonni, ők maguk is érezzék ennek akár ezeknek az értékeknek a súlyát, hogy ez mit jelent, és ami nagyon fontos, mit jelent, hogyha ez nincs. Mert nagyon egyszerű beszélni a szolidaritásról, meg ábrándozni arról, hogy milyen jó lenne, de ott van a másik oldala, ami szintén nagyon fontos, hogyha nincs, akkor mi történik velünk. És szerintem ez egy nagyon erős hívószó tud lenni, hogyha el tudjuk azt is mondani, hogyha az, amiért küzdünk, nem lenne, vagy nincs, már pedig mostanság sokszor van, hogy nincs, és akkor az mit jelent a mi életünkre, vagy a szervezetünk életére. So before I answer the question, I just want to name, I like your description of the gray area, and our organization strategically decides to live in that gray area. So we are an independent organization, so we're not a political party. And we're not just an advocacy organization. We are a political organization, meaning we are an organization, we do issue advocacy at the legislature, but our political arm, which is called Faith in Minnesota, specifically set out to build what we call, the words we use and internally, is independent political power. And the reason that is necessary, or that is a necessary component of politics, I think, in terms of where a civil society, something from outside, especially if the people who make up that outside maybe have never voted before, or never felt any sense of ownership or attachment to the power structures that exist. So if I've never had the experience of having power, taking the leap to just be messaged at on digital or on TV, or the only thing I know is propaganda from cable news, how could I possibly make a decision to vote? Like, that's an act of faith, it's a belief that I will get something in return. I'm going to be that I'm a participant or a co-owner of a society. So for example, in our Somali organizing, so the Muslim Coalition of Isaiah is predominantly East Africans, who many of those people who are part of our organization spent many years of their life in refugee camps, then transferred, if you can imagine, from Kenya to the Arctic tundra that is Minnesota. So if you don't know, Minnesota is very north, it's basically Canada. Okay? It's very cold. So, lots of snow.
So the Lutheran Church was a sort of globally drawing people, sort of creating bridges for refugees into the United States. In Minnesota, there's a lot of Lutherans. So there ended up being a lot of refugees coming into our state, which has also historically been predominantly white. So a Somali person is a black Muslim in the middle of a lot of white, formerly Norwegians and Swedish peoples. The idea that people who experienced a refugee camp and then came to Minnesota, which I'm not saying that there wasn't some element of welcoming people into our state, but they also faced a tremendous amount of xenophobia, fear, and then as the right wing in our country began to use people as scapegoats for political purposes, you can imagine that in Minnesota, black Muslims would be a really significant target for people who have that purpose. So not only have I not experienced power, but now I'm being attacked by that same political apparatus. How do you go to that person and ask them to vote? Or come to a meeting? Maybe, or believe that anything could change? So the question becomes, what is the experience of agency that we are constructing that might look different at Dar al-Farouk Islamic Center in Bloomington, Minnesota, than it looks in a different context? But our job is to construct experiences of leadership and agency, which might start with a meeting with a city council person. It might start with a meeting itself, and I am a person who takes the risk to talk at that meeting. Then how is the organization celebrating that experience and understanding that that is actually the nucleus of any political action? That is the nucleus of democracy. So when we began to participate in direct politics, which we did, and I'll go to the end first, just so you don't think that I'm full of it and this doesn't work. Our organizing over 3 or 4 electoral cycles increased voter turnout in the East African community by close to 18%, which is, in some precincts, people began to vote at 90 to 100%. But we didn't start with the conversation about voting. We started with a conversation about our pain, about stories, about power, with like steps that people could take, and really most importantly, that Faith in Minnesota is their vehicle. It's not the Democratic Party, it's not a candidate, it's not all these other people. This is yours with your agenda. Your agenda and your experience of agency is at the center of this. And that has to be, it doesn't have to be everything that's going on in political work, but that kind of work has to be part of what we're doing in political work. And when we do that, then we move people from this notion that they're apathetic, because people aren't apathetic, people experience powerlessness. They don't think they have any power. Why would you take a risk if you've never had power? So the job of a civil society organizing project is to construct the experiences of power to create a bridge for people to begin to see themselves as a public person, as a public leader. Igen, ez nagyon tudok kapcsolódni különben. Mikor erről a kérdésre gondolkoztam, akkor az én fejemben is az érték és érdek között rögtön az jutott eszembe, hogy van egy ilyen, azt hiszem, hogy egy ilyen berögzült mondás, hogy a magyar társadalom apolitikus és apátiában van. És azt gondolom, hogyha történeti analízist használunk, akkor, és így megnézzük azt, hogy alapvetően az embereknek milyen értékvilága van, vagy mit csinálnak, akkor nem az emberekkel van a gond, hanem azokkal az intézményekkel, vagy pontosabban az intézmények nem létezésével, amelyek ezeket az értékeket be tudnak csatornázni a hatalom építésébe, legyen az pártpolitikai hatalom, vagy legyen az a pártpolitikán kívüli közösségépítés, vagy az önrendelkezésekre való harc. És szerintem mozgalomként az egyik legfontosabb az az, hogy így tisztában legyünk azzal,
hogy az utóbbi 30 évben gyakorlatilag dupla annyit dolgozunk, mint előtte. A fizetésünk az gyakorlatilag ugyanannyi, mint 30 éve volt. Sokkal kevesebb szabadidőnk van, sokkal nagyobb kockázattal jár a politikai aktivitás, de kevésbé is érünk rá, szóval emiatt kevés időt tudunk erre allokálni. És nem is nagyon vannak olyan szervezetek, amelyek lehetővé tennék azt, hogy ezekkel a különböző ráérésekkel, elköteleződési szintekkel tudnának valamit kezdeni. És azt gondolom, hogy ebben a szürke zónában, amiben úgy tűnik már mindannyian mozgunk, pont ez a legnagyobb potenciál, hogy létre tudunk hozni olyan különböző szintű cselekvési lehetőségeket, amelyek a társadalom széles köreinek tudnak adni lehetőséget arra, hogy megtapasztalják végre azt, hogy milyen a saját életed kontrolljában lenni, milyen a saját életedről dönteni, a saját közösséged életéről dönteni. És hogy szerintem itt jön be az érték szintén az apátiánál, hogy szerintem az apátia az egy ilyen társadalmi történeti adottság, inkább egy intézményi háttere van, viszont értéke mindenkinek van, vagy értékei mindenkinek vannak. Szerintem nagyon sokan meglepődnénk, hogy például nem tudom, mikor Ján Bor András kampányában kopogtattunk, vagy pultoztunk így. Nyilván az első dolog mindenkinek az, hogy van egy ilyen pártidentitása, van, aki kormánypárti szavazó, van, aki ellenzéki. De aztán, amikor elkezdesz beszélgetni ezekkel az emberekkel, akkor sokszor rájössz, hogy valójában kicsit hasonló dolgokban hiszünk, nagyon hasonló céljaink vannak, vagy dilemmáink vannak, nagyon hasonló problémákkal nézünk szembe. És szerintem ezekben a beszélgetésekben szintén azt vesszük észre, hogy ez azért van, mert az utóbbi 30 évben nem volt olyan baloldali politikai szervezet, politikai párt, mozgalom, akár a szürke zónában, akár a nem tudom milyen zónákban, ami azokat az ügyeket tudta volna vinni, azokat az érdekeket tudta volna képviselni, amelyeknek a vákumába rengetegszer éppen az ilyen babonás, konspirációs teóriás, szélső jobboldal tud csak teret nyerni. És azt gondolom, hogy ilyen szempontból ez egy óriási feladat, hogy ezekre az értékekre hallgassunk, ezeket az érdekeket felismerjük, és beletegyük a közösségszervezési munkát abba, hogy olyan intézményeket tudjunk létrehozni, amelyek különböző társadalmi, akár osztályhelyzetű, akár származási csoportokat tudnak egybefogni, és a közös munka szolidaritásával tudnak érte dolgozni. Csak egy példa, és aztán át is adom, hogy szerintem nagyon fontos az, hogy legyen munka. Tehát az, hogyha van egy konkrét cél, és én ezért tartom fontosnak a választási kampányokat, mert van egy nagyon konkrét cél, van egy jelölt, hogyha ő bent van, akkor egyszerűen jobb lesz nekünk az élet. Vagy a önkormányzati szinten, vagy akár országosan. És hogyha van egy közös cél, akkor megvannak erre az eszközök, és ott már muszáj megérteni egymást, ott muszáj kialakítani egy közös nyelvet, ott adott esetben értelmiségiként muszáj visszavenni az akadémiai nagyszavakból, viszont azzal a közös munkával fog kialakulni valójában az a közös szolidaritás. És ennek a skálázásával lehet igazából hatalmat építeni. So I would say that we're all kind of in that gray zone that you mentioned. I think it's a really good, you mentioned it. But like our organization is in that gray zone as you've described your organization, I think, and I think we're very similar in that way. But I would like to say that our organization works on like two basic principles. One is hearing different voices and including them into policies. And the second one is based in values, content, and concrete changes. And that really showed when we did the Yes Means Yes campaign. We started it because of the stories we got in the Me Too campaign, and with the belief that every one of us has to have their own bodily integrity. So we redefined sexual violence and rape in accordance to Yes Means Yes model. And this was an action that lasted for about 2 years. It was a bottom-up action with other civil society organizations. We had a lot of meetings at the ministry. It took a really long time that anything moved. The government changed in between, and we drew up our own
law proposition that would solve this. And in the end, we collected 5,000 verified signatures, because in Slovenia you can change every law with 5,000 signatures and then take it to the parliament. And after the signatures, our National Assembly accepted the law almost unanimously, so all the parties on the left and the right voted for it. And with this campaign, it was our first campaign that we did in that way. We developed a method for all of our following campaigns, for each referendum, for each change of law. And the base of this method is that we believe that each person can do so much in their own community or in their local space, because we believe that each act counts, like each leaflet you hand out counts, each conversation you have with your friends or your neighbors counts. And it's those little things that make a difference and build a community, and it's what made our campaigns really successful. It's the bursting of social bubbles. Yeah, and hogy konkrétan, hogyha esetleg tudnál erről mesélni, mert pár hete volt lehetőségem egy kollégáddal beszélni, aki azt mesélte, hogy konkrétan fiatal és nyugdíjas aktivistákat összehoztatok egymással, hogy együtt dolgozzanak, és együtt gyűjtsék az aláírásokat. Hogy egy picit erről az ilyen szándékoltságról mesélnél nekünk. Yeah, so with each of our campaigns, we grew our base of volunteers, and it is really mostly based of young people and volunteers, because most of us who are on the program committee, who are like actively working in the institute, are really young. And we tell to our friends, please come join, please go stand before the official office and collect signatures. And the other group that is really active, and it has always been active in politics in Slovenia, is old people. Because they have the time, they really care about politics, they care about what's happening in their country. And with that came a really beautiful community based on solidarity. Like we also did a campaign this year for pensioners, for like some social changes that were needed, because a lot of older people live in poverty in Slovenia. And those pensioners that work with us always support like the things that would benefit younger people. I don't know, campaigns on housing, on student problems and things like that. Szépen. És akkor a következő kérdés az már direkt itt a választások körül szólna, vagy arról szólna, hogy hogyan álltok be valaki mögé, mert mondjuk az AHAN kivételével mind a három szervezet direkt mozgósított jelöltek mögé, vagy csinál olyan munkát, ami direkt mozgósít választásokon a jelöltek javára, de azért az előválasztás is egy konkrét politikai oldalt segített abba, hogy kiválassza a jó jelöltjeit. Mi nektek a jó politika, és milyen a támogatható politikus? Ja, jó. Elkezdem szívesen. Szerintem külön kell választani a stratégiai részét, vagy bocsánat, az értelmezését a jónak, meg a morális értelmezését a jónak. Mert hogyha stratégiailag gondolkozok, vagy kezdünk a morálisra, szóval számomra igazából alapvetően amúgy a baloldali politikának nagyon erős morális pillérjei vannak. Ugye sokan ezt a szabadság, egyenlőség, testvériség 3-assal szokták leírni. Én még hozzátenném tényleg azt, hogy a baloldali politika mindig is univerzális lesz, mindig is az emancipációért kell, hogy küzdjön, és a szabadságot tényleg az zászlójára kell tűzni. Ez a morális alapja. És aztán van egy stratégiai rész, hogy vannak célok, és azokhoz a célokhoz eszközöket rendelünk. Én azt gondolom, hogy a moralitásnak ilyen értelemben kéz a kézbe kell járni azzal, hogy például az a jelölt, akit kiválasztunk, az
stratégiailag megfelelő eszközöket használ-e, tényleg képes-e arra, hogy azokat az értékeket, azt az identitást, amit képvisel a mi közösségünk, különben a magyar társadalom jelentős része, akik bérből és fizetésből élnek, azt tényleg meg is tudja valósítani. Tehát tényleg tud-e olyan hatalmat építeni, amiből később épülni tudunk, és amit lehet később multiplikálni. És akkor igazából itt jön be az, hogy szerintem a jó politika gyakorlati értelemben az a politika, ami nem csak megszólítani akar embereket, hanem megszervezni, hanem involválni őket, hatalmat adni nekük, képessé tenni őket arra, hogy megszervezzék egymást, és kontroll alatt tudják tudni a saját életüket. Történetileg az, hogy hogyan választunk jelölteket, ez a 19-es kampányban alapvetően úgy nézett ki, hogy még egy ilyen fiatal szervezetként nem volt saját jelöltünk, hanem azt néztük meg elsősorban Budapesten, hogy melyek azok az emberek, akik programatikusan ezeknek a kritériumoknak gyakorlatilag, amiket itt említettem, helyek közel megfelelnek. Olyan értelemben is, hogyha ők különben hatalomra jutnak, pozíciót szereznek, akkor azzal ugye kinyílik egy óriási demokratizációs lehetőség ma Magyarországon. Az, hogy a mából visszatekintve ez hogyan nézett ki, ez a demokratizált tér, ez amúgy hogyan működik, stb. Ez egy másik téma, azt gondolom. Amúgy erről is lesz, azt hiszem, egy panel ma este. A Jámbi kampány az pedig egy nagyon egyszerű dolog volt. Jámbor András a tagunk volt. Azt nem merném megkockáztatni, hogy alapítunk is a Szikrába, de az biztos, hogy ez egy belülről induló folyamat volt, és a kampány végére ez teljesen egyértelmű volt, hogy András pozíciója a parlamentben, és a Szikra mozgalom az így egy. Az önkormányzati kampány során, vagy a 24-es önkormányzati kampányra azért tekintek ilyen, vagy azért gondolom nagyon fontosnak, amiért itt ülünk gyakorlatilag, hogy a helyi közösségekről beszélgessünk. Azt gondolom, hogy lehet, hogy tényleg csak ismétlem most már magamat, hogy a választási kampányok során lehet igazán használni azokat az energiákat, amelyek amúgy ott vannak a magyar társadalomban, hiszen még mindig a pártpolitika az, amire az emberek így figyelnek, amiben részt akarnak venni. Tehát azért a magyar választói hajlandóság, tehát a választási hajlandóság, az amúgy ahhoz képest kifejezetten magas, ami néhány akár környező országban tapasztalható. És ezeket az alkalmakat, a közös munka lehetőségét szerintem meg kell ragadni arra, hogy hosszú távon működő közösségeket tudjunk ebben építeni, és értelemben néha az is mellékes, hogy az adott ember különben győzni fog-e, vagy nem. Mert hogyha kialakul mellette egy közösség, akkor igazából az már győzelem. Yeah, you can go ahead and then. I think organized people make good politics possible rather than choosing good candidates who then will make good politics possible. So at least in my context, a lot of people think first about the candidate, and then the candidate, it's like, will save us. As opposed to the experience we've had, very short version, for the last 10 years of reshaping, so for our state legislatures, so like Minnesota's parliament, the Democratic Party caucuses in each the House and the Senate. So it's like, what is their orientation towards governing? And who do they feel accountable when they make decisions? And so some of that was about who was elected. So is there an East African legislator who gets elected from the base? Or we've had members from our organizations get elected into the state legislature. But that's not enough. The other question is, how are leaders, so the description of these like volunteer leaders, people who are energized to vote, but who then become owners and leaders. So an example would be a Senator Liz Bolden in a rural Senate district in Minnesota who was elected out of faith in Minnesota. If we just elected her and then said, good luck, Liz, she would vote the conditions of her district. She has all these pressures on her, other interests, the corporations, the
the hospital. So if we did that, she would do this. What's the wind? And I'm going to try to get reelected. So, or who, you know, whatever. Anyway, you guys get it. So, but what we did is say the Faith in Minnesota delegates and team of about 137 people, who, they weren't the only people, but they were the core team that said, we are the organizers of this district. They meet with her once a week while she's in legislature. And she meets with them and says, we're about to pass, which we did this session, paid family and medical leave. So I know you guys all have that, but in our country, we don't have that. But we now have it in Minnesota. But those leaders met with her once a week, and then Senator Bolden could say to them, here's the problem I'm facing. I'm getting 8 small businesses, or the right wing has like flooded my emails. Then those 137 people can say, we're on it. We're going to go talk to 1,000 people. We will deliver, 500 emails, and then we're going to actually reorganize some small businesses for you that are pro-paid family leave. So we're co-governing. Didn't just elect you, we're co-governing. And if we don't have people in that kind of relationship with the people they elect, then you can't change the conditions to fundamentally change the regime. So you might win a victory, but you then don't win the structural changes that we really need for our people. So to me, the challenge in the gray zone is how are people engaged all the way through, and our elected officials, the ones that are close to us over time, like your mayor here in the 8th, what does he need from the outside that's going to allow him to move the agenda that he wants to move? We never actually supported a single party or single candidate, and even on the last year's election or on any election, the members of program committee vote different options. But we are still political, and I believe that the civil society organizations, or in general civil society, is the one that has to have this role of treating every government the same, of criticizing the bad politics and of supporting the good ones, which is oftentimes a difficult position, especially when you go against authoritarian governments or authoritarian politicians in general, because our last government was, for example, financially backed up by Orban's regime. They had a lot of really bad politics, and we criticized them a lot, which resulted in a lot of hate speech, in a lot of smear campaigns, and even in physical attack on our director. And this is still happening, even though we have a new government. But we are trying to fight on, and even under the new government we are active. We are criticizing their bad decisions, but at the same time we do support some good decisions they have made, or we'll support them in the future, but we still have some campaigns that are similar to our previous ones. For example, we are fighting for free school lunches in elementary school, and it's been going on for almost a year now. És akkor csak azt kérdezném, hogy mivel hogy elég, tehát úgy jellemeztet, hogy fiatalokból álló szervezet vagytok, hogyha támogatnátok, hogy közületek elinduljanak emberek a választáson, ha nem is direktbe, de a fejlődését, akkor mit várnátok tőle a politikában? We work as a collective, and we make all of these decisions together. And there have been pressures in the past that we should become a political party, but it's not what we want, because currently we see our role as civil society, because there's no civil society in Slovenia that is doing things that we are doing, and it's something that is missing in our political space.
and that's why we don't even think about like whether some of our members would become politicians. And if that happens, we will be together in it. Köszönöm. Én amivel itt a kérdés, meg aztán utána a válaszaitok alapján így elkezdtem gondolkozni, az igazából az volt, hogy nyilván egy ideális környezet, vagy egy demokráciában, egy államországban teljesen máshogy gondolkoznánk arról, hogy a civil szervezetek politikai szerepvállalása az milyen formában kapcsolódik össze például politikai pártokkal, politikai mozgalmakkal, egyéb szereplőkkel. De ez nem egy ideális ország, amiben most élünk, vagy legalábbis a demokratikus intézményrendszerek tekintetében egész biztosan nem az. És ebből a szempontból szerintem a 2021-es előválasztás az egy nagyon érdekes példája volt annak, hogy mi történik akkor, amikor nem arról van szó, hogy van rengeteg demokratikus alapon működő párt, aki mellé egy-egy szervezet kapcsolódik, vagy nem kapcsolódik, hanem egyszerűen lett egy nagyon éles határvonal húzva, afelé, hogy aki ezt a jelenlegi rendszert szeretné, hogy folytatódjon, illetve az, aki nem. És szerintem ez volt nekem a 2021-es előválasztás volt az a pont, ami megmutatta, hogy képes egy oldalra, akár értékek, akár érdekek mentén, de egy oldalra terelni politikai pártokat, civil szervezeteket, társadalmi mozgalmakat, és meg annyi szereplőt. És 12 civil szervezet állított jelöltet az előválasztáson, több mint 800 000 ember vett ezen részt, és én azt gyanítom, hogy amennyien itt ülünk a terembe, és nem tudom, ki vett részt az előválasztáson, ki nem, de ettől függetlenül is azt gondolom, hogy szerintem amennyien itt vagyunk, annyiféleképpen értékeljük most innen például 23-ból, vagy a 22-es választásokból visszanézve azt az előválasztást, amit 21-ben tartottunk, de ott mégis szerintem történt valami olyasmi, ami eddig a magyar politikai rendszerben nem. És szerintem ez az egyik olyan szintén egy ilyen kulcsa arra, most megpróbálok válaszolni a kérdésre is, és nem kibújni, ez a ki mögé állni, és mi alapján. Egyrészt abban nagyon egyszerűen tudom a magam szervezet nevébe képviselni, hogy mi nem támogatunk konkrét jelölteket, vagy segítünk pártokat, illetve nincsenek jelöltjeink. Ez talán még így ide illeszkedik. Az viszont szerintem kiemelten fontos nekünk, hogy azokat a demokratikus innovációkat és demokratikus intézményrendszereket, amik még vannak, vagy amiket még be lehet emelni, azokat segítsük és támogassuk. És amit még szeretnék hangsúlyozni, és talán bár ugye beszél, vagy hát most ebbe a szürke zónába próbáltunk meg belehelyezkedni, vagy ezt vizionálni, de azért én még itt is érzek nagyon fontos különbséget és ezt most csak Magyarország tekintetében érzem, a politikai pártok, illetve azok között, akik a civil társadalom és a politika mezsdjéjén mozognak. Hogy míg ők konkrétan választásról választásra próbálnak meg egy ilyen ciklikusságot kirajzolni, és mindig a választásra maximalizálni az erejüket, addig azt gondolom, hogy nekünk, akik politikával foglalkozó civil szervezetek vagyunk, teljesen, idézőjelben mondom, hogy teljesen mindegy, hogy van-e egy választás, vagy éppen az mikor van. Nekünk vannak céljaink, vannak feladataink, teljesen mindegy, hogy ki az a döntéshozó, akivel szemben ezt szeretnénk érvényesíteni, mert hogyha történik egy kormányváltás, akkor mi ugyanúgy fogjuk követelni azokat a kéréseket és követeléseket, amiket az emberek szeretnének, ezen nem változtat a dolog, és ebben szerintem így sokkal nagyobb mozgástér van, ami adott esetben pedig be tud szűkülni akkor, hogyha annál közelebb lépünk egy például párthoz, vagy olyan politikai szereplőhöz, akitől a későbbiekben valamit például joggal követelhetnénk, vagy követelni szeretnénk. Köszönöm szépen. És akkor az utolsó kérdéshez közelítünk, ami előtt egy picit kilépek a szerepemből, mert nagyon tetszett az is, amit Dora mondott meg Dávid. Én a C8 Civilek Józsefvárosért egyik
alapítója is vagyok egyébként, mert hogy így történetileg, és hogy az egy nagyon fontos lépés volt még a C8 megszületése előtt, hol van a Márta, hogy a 2018-ban volt egy időközi választás, amikor a Kocsis Máté bekerült a parlamentbe, és így a 8. kerületi polgármesteri székből kilépett, és nem csak azzal szembesültünk a parlamenti választások után, hogy megint 2/3 és őrület van, hanem azzal, hogy úristen, időközi lesz, és akkor nyárra ki kellett találni, hogy mi legyen, és bár egy ilyen vert seregként jöttek-mentek az aktivisták a kerületbe, de összegyűltünk a Mártánál, hogy kitaláljuk, hogy oké, akkor ezt az esélyt, nincs nagyon esélye annak, hogy ezen a választáson most egy idézőjelbe vett jó jelölttel induljunk, de nem tehetjük meg azt, hogy nem szerveződünk a választások környékén. Pontosan azért, mert kihagyjuk azt a lehetőséget, hogy még mindig megtaláljuk és magunk mellé állítsuk azokat az embereket, akikkel hasonló értékrendet képviselünk, és hasonló politikai értékek mentén szeretnénk, hogy a kerületet vezesse valaki. Úgyhogy így készültünk egy vesztes választásra, ami viszont nagyon jó lehetőséget adott arra, hogy közben viszont több mint 100-an csatlakoztak ehhez a kezdeményezéshez, és ez alapot adott egy következő választásra való felkészüléshez. Na de a kérdésem az, hogy mit csinál egy politikával foglalkozó, de nem párt, civil szervezet 2 választás között? Dolgozunk, szerveződünk, cselekszünk, de nem fogom ezzel megúszni. Szerintem az egyik legfontosabb feladat, hogy felhívjuk arra a figyelmet, ami éppen zajlik. És ez most tudom, hogy ez egy iszonyat közhelyesen hangzott. De azt, hogy megpróbálni felhangosítani olyan ügyeket, és láthatóságot adni olyan kezdeményezéseknek, amelyek önmagukban nem tudnak érvényre jutni. Vagy azért, mert olyan a média körülmények, mint Magyarországon, vagy azért, mert önerőből nem tudnak akkora erőforrást vagy olyan eszközöket biztosítani maguknak, amikkel ezt meg tudnák tenni. Szerintem ez mi részünkről egy kifejezetten cél, legalábbis az ANG részéről, hogy ezeket az ügyeket felhangosítani. Nyilván mindig közeledve a választásokhoz sűrűsödnek dolgok, de hogy például most hadd legyek abban aktuális, hogy éppen 2 választás között vagyunk, és éppen egy nagyon fontos dolog zajlik innen pár 100 méterrel odébb. Szerintem például abban egy kiemelt fontosságunk van, hogy akiket el tudunk érni, őket mozgósítsuk, akik pedig például azok a szervezetek, ugye az előző panelben is Kata itt a tanítanék mozgalomtól, szakszervezetektől, diákokat, őket a lehető legtöbb módon és a legjobb módon segítsük abba, hogy érvényre juttassák az ügyüket, és én ebben látom az elsődleges dolgot a 2 választás között, ezeknek az ügyeknek a felhangosítását. A másik pedig az, hogy értelemszerűen szerveződni, és tudom, hogy ezzel kezdtem, de szerintem egy nagyon fontos dolog, hogy találjuk meg egymást. Főleg egy olyan választás után, mint ami most volt, amikor negyedjére győzött a jelenlegi kormány 2/3 többséggel, sőt most a legnagyobb győzelmet aratta, akkor egyrészt a konzekvenciákat le kell vonni, meg a kicsit átgondolni azt, hogy mi miért történt, utána pedig építkezni, szerveződni, egymást megtalálni, egy ilyen konferencián részt venni. We have a phrase that we use to describe the cycles of organizing. So there are peaks and there are valleys. And oftentimes we focus on the peaks or the things that we're talking about or what might be most noticeable.
is the peak moment, like an election, or there's a mass demonstration, or, you know, those kinds of things. But we say that the most important work is actually happening in the valley. So when you're in the valley, you're creating readiness and preparedness and relationships and resilience and connections and telling our stories and pulling people together and developing people's leadership and inviting someone to take a risk. It's the valley work. So what are we doing when it's not an election? Maybe the most important work, which is the work in the valley. Amen. Azt hiszem, hogy a Rogán Antal mondta, hogy hogy a kampány valójában a választások után kezdődik. És ebben igaza volt szerintem. Én nagyon nem szeretem azt, amikor politikai pártok úgy gondolnak magukra, mint választási intézmények, de az a helyzet, hogy ez a valóság. Szerintem nagyon-nagyon sok ideig elhanyagolták a politikai szervezetek a közösségépítésnek a fontosságát. Még a különben olyan politikai szervezetek is, amelyek alapvetően sokszor alulról felfelé alakultak ki, és alulról felfelé jutottak olyan pozícióba, hogy parlamentbe jutottak, frakciójuk lett, stb. És a Szikrában igazából a közösségépítés az nem csak egy ilyen szentimentális fogalom, hogy fú, milyen jó, hogy itt vagyunk emberek, hanem az a nagyon fontos apró munka a völgyben, ami arról szól, hogy minden héten bizottságokban folyik a munka, ezeket felül vizsgáljuk, retrospektíven megbeszéljük, törődünk egyének és maga a közösség érzelemvilágával, felkészítjük az új embereket arra, hogy milyen feladatok várnak rájuk, milyen feladatokat vállalhatnak, stb. És ez mind olyan dolog, ami csak akkor látszódik, amikor ugye áramlik az a rengeteg energia egy kampány során. És ez nem feltétlenül kell, hogy választási kampány legyen. Én alapvetően elég sok időt tettem, szóval elég sok energiát fektettem bele abban, hogy a Jámbor Andrásnak a kampánya sikeres legyen, és ezzel egyáltalán nem voltam egyedül. Ugye a kampányban 400 aktivista vett részt legalább, volt egy nagyon erős mag, minimum 50 fő, aki ezt napi szinten intézte, és ugye már a Szikra az egy több mint 200 fős rendes taggal rendelkező mozgalom, és ezen kívül még a külső körben, a hagymának nem tudom melyik részén, ott van több tízezer ember. És ezekkel az emberekkel rengeteg olyan munkát végzünk, ami csak azok számára látható, akik így egyre közelebb kerülnek ehhez a körhöz. És ezt az energiát nem lehet elpazarolni arra, hogy csak 4 évente használjuk. Ugye az utóbbi egy évben 2 fontos kampányunk volt, a Fizessenek a gazdagok kampány tavaly télen, ami az inflációs növekedés és a megélhetési költségek növekedése témáját igyekezett napirenden tartani, napirendre tenni, és erre egy olyan megoldást találni, ami nem a mi munkánknak a még inkább lefelezésével jár, hanem azzal, hogy ugye ma nem tudom hány, kb. 10% a magyar társadalomnak tulajdonolja a vagyonnak a 80%-át. Ez különben nem csak Magyarországon van így, ez egy világtendencia. És aztán utána most tavasszal végrehajtói maffia témájában kampányoltunk, különben gyakorlatilag ilyen elképesztő, hogy az utóbbi 20 évben nem volt egy olyan baloldali politikai szereplő sem, és baloldali politikai mozgalom sem, aki ezzel az ügyel foglalkozott volna. És amúgy itt kicsit be is jön a civil és a politika közötti szürke zóna, meg a 2 szféra közötti viszony, hogy amúgy voltak civil szervezetek, akik a 2010-es években elsősorban a deviza hitelválságkor elkezdtek ezzel foglalkozni, szerveződni, és kik voltak azok a politikai térből, akik felkarolták őket? A szélső jobb oldal gyakorlatilag. És az a helyzet, hogy a magyar történelme a rendszerváltás után ez az ilyen keserű pirula, amit így le kell nyelni, vagy amilyen szemüveggel értelmezni kell gyakorlatilag a politikát, hogy egyetlen, vagy pontosabban 2 politikai szervezet az, aki nem hanyagolta el a közösségszervezést, az egyik az a Fidesz, a másik az pedig a Jobbik. És ez persze már nem így van, hiszen a Jobbik megszűnt, gyakorlatilag a Fidesz az pedig egy
az pedig az állam lett. Sok közösséget már nem szerveznek. Azonban a közösségek ott vannak, az értékek ott vannak, az igények ott vannak, és egy nagyon fontos munka az, hogy oda menjünk, és megfogjuk egymás kezét. És különben ez egy érezhető dolog, hogy ettől fél a hatalom. Ugye rengeteg ilyen társadalmi igazságosságért való szervezet, vagy társadalmi igazságosságért küzdő szervezettel szemben teljesen embertelen propaganda hadjáratokat, adott esetben karhatalmi módszereket használnak fel, de és ez egy fontos állítás szerintem, hogy ezeket tekintsük úgy, mint visszaigazolás arra, hogy az a munka, amit végzünk, azok, akik itt vagyunk ebben a teremben, akik vagyunk akár a színpadon, az a munka az nagyon fontos, azt el kell végezni. I think that the work that goes into promoting elections, the go out and vote campaigns are really important. But the most important thing for civil society is that it stays active during the in-between period. And that is very loud when things are happening, that stays critical even though, for example, we now have a liberal government, and we still stay critical towards them because we have to, because like you're the only voice that can stay critical. But why I think that's also very important is because before elections, every politician makes promises. They promise how they will improve social rights, how they will improve public health, how they will better our society. And then election comes, and then they forget their promises. They're just on their positions, they're doing policies that some are good, some are bad, it's something in between. And I think that the role of civil society should be that it pushes the government to fulfill their promises they made, that it pushes them to more progressive politics, to create better laws, to make things happen. Because if they don't, then in the next election we might as well have authoritarian government again. Köszönöm szépen. És akkor Viktor, még egy kérdést elfogadsz, hogyha érkezik a közönségből? Jó, akkor kezdjük azzal, hogyha van valakinek konkrétan Viktorhoz kérdése. Mikrofona Alexnek oda. Yeah, thank you so much. I think my question, I'm an organizer in the United States, and really thinking about this question about endorsing candidates. So part of what's happening in the US is that we have, we've never had higher levels of partisanship, right? And the vast majority of Republicans, Democrats don't trust either political party. That is followed by a growing distrust of nonprofits who are organizing in these communities. And so when I'm thinking about this, I'm just wanting to tease out with you, you know, like, our struggle is that we have an eroding system of checks and balances, and that has never been heightened like it is today. So when we do endorse these candidates, we are always doing an endorsement of, and yet we are not doing an oppositional slate, right? We are not talking about an anti-authoritarian kind of things as political parties are moving and shifting. And I fear that, you know, in the US, what we've done is we've replicated the system that we have always said that we're trying to fight. And so thinking about many of these models that you've all talked about, so when organizations in the US say, we've decided that this is who we're going to endorse, often that is a board, that is close members of an organization, and it is not actually people in the community that we're organizing with that are voting for how they would like us to respond on their behalf. And so just thinking about those dynamics, any thoughts that you all have, or similarities, or warnings, or help?
Köszönöm szépen, és köszönöm a kérdést is. Abban szerintem, ahogy ezt említettem az előzőekben, abban talán az AHANG, mint szervezetnek a szerepe speciális, hogy jelölteket, pártokat nem támogattunk, és a jövőben sem fogunk választásokat megelőzően. Ami szerintem a mi vagy szerepünk ebben, és amiben szerintem kapcsolódni tudok a kérdésre, az bármi nemű kapcsolódás a szervezetünk és politikai szereplők vagy politikai pártok között, és erre volt példa, hiszen kampányoltunk közösen, nem választási kampány, hanem egyéb társadalmi ügyekben. Voltak szövetségeseink, politikai pártok, ahogy említettem az előválasztásban, értelemszerűen ott azt együtt vittük végbe, de hogy ezek főleg értékek mentén és fontos ügyek mentén zajlottak le. Abban abszolút egyet tudok érteni, vagy csatlakozni tudok, amit mondtál, és ez szerintem Magyarországon sincsen másképpen, hogy a civil szervezetek, a civil társadalom és a politikai pártok között, és most nem a kormánypártokra és az ő civil szervezeti képződményeikre gondolok, hanem a független civil szervezetek és az ellenzéki pártok, vagy bármilyen politikai pártok között szerintem ez a fajta távolságtartás és bizalmatlanság az itthon is megvan nagyon erősen, és erre az előválasztás szerintem egy ponton elkezdte közelebb hozni ezeket a demokratikus szereplőket, az előválasztás utáni a rendes választásokat megelőző kampány szerintem ezt megint több irányba eltolta. Én szerintem ennek van egy dinamikája, hogy hogyan közelednek egymáshoz ezek a szereplők, vagy hogyan működünk együtt mi is szervezetekkel, de azt még hozzá szeretném tenni, és ez szerintem egy nagyon fontos látlelete a mai magyar valóságnak, hogy hogy egy civil szervezet értékek mentén támogat egy politikai jelöltet, vagy támogat egy politikai szervezetet, vagy egyetért vele, az nagyon könnyen annak a szervezetnek konkrétan a végét jelentheti, miután bármilyen nemű pályázaton őt elutasítják, minden nemű támogatástól elesik, mert nem fognak nyerni, és egy olyan stigmatikus bélyeget fog kapni, ami miatt egyébként sehonnan, máshonnan nem fognak vele együttműködni. És az a fajta nehézség, ami ezt akadályozná, az pont ez miatt még inkább szélesedik, az a fajta elidegenedés. Köszönöm szépen, és bocsánat, de nekem el kell indulnom, de nagyon szépen köszönöm, hogy itt lettem, és köszönöm szépen nektek is. Köszönjük szépen, és hajrá! Hamarosan csatlakozunk mi is. Do you want to reply to the question? Én alapvetően, szóval, hogy szerintem ez egy nagyon fontos téma, hogy tényleg így külön beszélünk civil szervezeti szféráról, politikai szféráról, meg a szürke zónáról, de szerintem fontos belátnunk azt, hogy civil szervezetként működni és politikai pártként működni egy eszköz. És ezek különfajta eszközök, különfajta taktikák, sok esetben ugyanazért a célért, amit már annyiszor itt említettünk, hogy társadalmi hatalmat építsünk az önrendelkezésünk érdekében. És azt gondolom, és ez még egy ilyen keserű pirula talán itt, hogy ezzel kapcsolatban mind a magyar független és kevésbé független civil szervezeteknek, mind a politikai pártoknak is tisztában kell lenniük, hiszen sokszor célként tekintünk a civilségre, meg célként tekintünk a politikai aktivitásra, a pártpolitikára, és ezeknek adunk egyfajta ilyen számomra különben kevésbé magyarázható fennköltséget. Mikor valójában tényleg sokszor ugyanazokért küzdünk, csak más eszközök. És ezért is hoztam be gyakorlatilag a devizás kérdést is, mert hogy abban az esetben, hogyha így az utóbbi 10-15-20 évben ez a fajta ilyen szimbiózis a különböző taktikák, különböző eszközök, különböző társadalmi csoportok között organikusabb lett volna, akkor nem kellene most azon idegeskedni, hogy a szélső jobb oldal egy csomó olyan dolgot tematizál, egy csomó olyan társadalmi csoportot
igyekszik reprezentálni, amelyek hagyományosan és különben az érdekükből is fakadóan szociális igazságosságért kellene, hogy küzdjenek, vagy ha úgy tetszik, akkor a baloldalon kellene, hogy álljanak. És a kérdésre, nem tudom, hogy ez konkrétan Viktorhoz irányult el, vagy nem, én is, van erről egy gondolatom, hogy szerintem a demokrácia alkalmazása az intézményeinkben az egy kifejezetten fontos dolog. És szintén ez nem egy olyan dolog, amit csak érték szintjén kell fontosnak tartanunk, hanem a gyakorlatainkban kell fontosnak tartanunk. Hiszen szervezeteinken belül a demokrácia aktív gyakorlásával tudjuk csak azt biztosítani, hogy a saját működésünket kinyissuk mások számára, kinyissuk a mozgalom összes tagja számára. És sokszor ez konfliktusokkal jár, és különben amiről talán keveset beszéltünk itt, azok a konfliktusok és a kompromisszumok, akár szervezeteken belül, akár szervezeteken kívül. És úgy azt gondolom, hogy olyan kompromisszumok, amik bizonyos szempontból a jelölt kiválasztás stratégiai szempontjaival járnak, azok azért itt felmerültek, és adott esetben konfliktusok is, amik felmerülnek civil szervezetek és politikai szervezetek között. Azonban, és csak ezt ismételve, hogy szerintem gyakorlatilag a cél egy, és azt a kompromisszumot mind a politikai pártoknak fel kell venniük, hogy adott esetben ők kontrollt vesztenek, hiszen van egy alulról jövő kezdeményezés, másrészt viszont a civileknek is ezt a kompromisszumot fel kell vállalniuk, hiszen a céljaikat sokszor éppen az állami intézmények adott részének a kontrolljával lehet csak elérni. És az, hogy ezek között legyen egyfajta ilyen kapcsolat, az pedig a közös munka és adott esetben a közös demokratikus intézmények, mozgalmi demokratikus intézmények létrehozásával lehet elérni. Köszönöm szépen. Egy utolsó kérdés, 2 van ott hátul. Egybe el tud hangzni, jó, 3. Az a baj, hogy most már kezdünk kicsúszni az időből. Gyűjtsük össze, Ági, a kérdéseket, és akkor egy körbe válaszolunk rá. Köszönöm szépen, Gazdag Gergő vagyok. A következő kérdésem van, többször is elhangzott a kooperáció lehetősége a kormányzati szereplőkkel, illetve hogy ők elzárkóznak ez elől. Egy más megközelítésből kérdezném meg, hogy vajon nem bénítja a civil társadalom aktivitását az, hogy maga a kormányzás is egy bénult állapotban van, hiszen annyira olyan fajta igaz, hogy nagy hatalom, úgy tűnik, mint a nagy hatalmuk lenne, de szerintem nincs mozgásterük már se nemzetközi szinten, se olyan kölcsönös elköteleződések vannak oligarchák és kormányzás között, tehát hogy nem is tudnának együttműködni, ha akarnának se, és hogy nem ez ivódik át a nem együttműködésükön túl a civil társadalomra is, hogy nincs értelme velük, nincs értelme nyomást gyakorolni, nincs értelme kooperálni, mert hogy kontraszelektált és bénult az egész kormányzati rendszer. Köszönöm. Amit nem tudom, Viktor, vagy nem tudom, hogy hívják önt, most, amit Dávid? Mindegy, akkor amit elmondott az előbb, ahhoz lett volna a kérdés, lenne a kérdésem, szinte számból vette ki a szót, de elmondanám a saját, ami támad most bennem, amit hallgattam önöktől, hogy beszéltek a szürke zónáról. Most ezt a szürke zónát én úgy fordítottam le magamban, hogy ez maga a közélet. Tehát nincsen a valóság, most a jelenlegi realitásunk az, hogy vákuumban, ott, ahol van a civil szervezet, és van a nagy politika. A kettő között lenne a szürke zóna. A szürke zónában kellene működni a közéletnek, az én felfogásom szerint, egy demokráciában. Viszont most jelenleg ez a közélet nem működik, hanem meg van bénulva. Annak a következtében, hogy tulajdonképpen mind a nagy politika, mind a civil szervezetek között élő kapcsolatnak kéne lenni ahhoz, hogy egy demokrácia élőképes legyen, erős legyen, működőképes legyen. Ez sajnos ennek a törekvését látom abban, hogy civil szervezetek egyáltalán létrejöttek, hogy próbálkoznak, hogy jelzik a társadalomnak azt, hogy mit szeretnének a politikától, és ez a harc folyik, és ez a normális, de nem elég. A másik, amit észrevételként mondanék, hogy a csak képviseleti demokrácia soha nem lesz jó politika.
Tehát ahhoz, hogy a politika jó legyen, ahhoz mind a civil szervezetekre szükség volna, mind a nagy politikára szükség volna, és a kettő kapcsolatának, az együttműködésének a gyümölcse lehetne az, hogy jó legyen a politika, és demokratikus legyen a társadalom. Tehát olyan, hogy szürke zóna, olyan, hogy vákum, olyannak nem lenne szabad létezni. És hogy ez miért veszélyes? Azért veszélyes, mert a szélsőségek erősödnek, és egy erős szélsőség sokkal jobban tud fejlődni és életképessé válni egy gyenge demokráciában. Jó, köszönöm szépen. Az a baj, hogy nagyon kifutunk az időből, úgyhogy azt kérem, hogy a szünetben még találjátok meg az előadókat. Egy gyors reakciót, hogyha egy percben még tudnátok ezekre mondani. I will just give an example. We are working with politicians in each of our campaigns. Each of our law proposition we send to every party that is in the parliament, and based on the content of it, they decide whether they want to collaborate or not, whether they will support this law or not. We have meetings with them. We're in contact with them, and we're really transparent about it, because we do want this civil society moment to be successful, to be transparent, and to include a wider community. And I think that's one of the things that's really important when working as a civil society, is to include politicians, because they are the ones that make the decisions in the end. And you need them. You need them on your side for some of the things to become a reality. Hát igen, kell az oldalad, vagy hogy így kell velük kapcsolat, meg az a legjobb, hogyha te ülsz ott. Szerintem ez a leginspirálóbb dolog az egész Pikó kampányban, meg a 2019-es önkormányzati kampányban Józsefvárosban, mert így felrakta a képzelet horizontunkra azt, hogy hát nem csak tüntetgetni lehet, meg nem csak petíciózni lehet, hanem mi is kerülhetünk hatalomba. És amúgy lehet, hogy én félreértettem, de én semmiképpen sem akartam azt sugallni, hogy a jelenlegi kormányzattal bármiféle együttműködést kell elképzelni. Én nekem ezzel kapcsolatban nincs illúzióim. Azt gondolom, hogy a jelenlegi kormányzat a magyar történelem egyik legrosszabb politikai elitjének és nagy külföldi és magyar nagyvállalati tőkeérdekeknek a bábja, és igazából szerintem a feladatunk az, hogy olyanokkal kössünk kompromisszumot, és olyanokkal dolgozzunk együtt, akik velük szembe határozzák meg magukat, és egy NER utáni világért küzdenek. A másikra meg utolsó, teljesen egyetértek. Szerintem ez a feladatunk, hogy ezt a vákumot betöltsük, és ilyen hidakat képezzünk a magyar nyilvánosságban, és adott esetben építsünk egy olyan nyilvánosságot, amiben megszólalhatnak azok az emberek, akik különben tömegekben léteznek. De jelenleg média viszonyok és hatalmi viszonyok mellett a hangjuk az nem hallatszik. És köszönöm szépen Tinának, Dávidnak és Dorennek a beszélgetést, és akkor Tessa mondja, hogy hánykor. És akkor jövök én. Igen, köszönjük szépen, és akkor az utolsó beszélgetésnek az a címe, hogy mi a helyzet Budapesten 2023-ban, és itt Karácsony Gergő főpolgármesterrel fog 4 civil szervezet képviselője beszélgetni a lakhatásról, a romák és a nők helyzetéről, a részvételről és a zöld ügyekről, úgyhogy értékeljük, hogy állunk most, és mindez 18:10-kor kezdődik itt. Köszönjük szépen. Jaj, bocsánat, igen. Ruhatár 8-kor bezár, hogyha valaki letette a cuccát, és ha feltételezem, hogy van kávé fönt ugyanott, ahol eddig, remélem. És aki online követ, az ugyanott tudja folytatni. Köszönjük. És akkor amíg kimentek, itt a reklám helye, hogy a Civil Kollégium Alapítvány 6 darab szomszédsági szervezőt keres, 1 évig támogatjuk képzéssel és egyéb eszközökkel, úgyhogy ha a lakóhelyeden szerveződsz, fordulj hozzánk, a ck.hu oldalon megtaláljátok. Köszi!
Lassan elkezdenénk, hogyha mindenki kipihente az előző panelt. Szeretettel köszöntöm Önöket itt a CEU auditoriumában, a Közös hatalmunk konferencián, amelyen civilekkel és a főpolgármesterrel közösen azt a kérdést járjuk körbe, hogy mi a helyzet 2023-ban Budapesten. 2019-ben Budapest élére a városlakók egy olyan polgármestert választottak, aki progresszív és zöld ígéretekkel kampányolt. A ma esti beszélgetésünk célja, hogy megnézzük egy évvel az önkormányzati választások előtt, hogy ezek az ígéretek, illetve az az értékrend, amely a kampányban szerepelt, mennyire jött át a vezetése alatt. Nagyon szépen köszönöm panelistáinknak, hogy elfogadták a meghívást, és be is mutatom őket. Mellettem Karácsony Gergely, Budapest főpolgármestere. Herford Marietta, a roma női hálózat aktivistája. Merényi Miklós, a K-Monitor munkatársa. Mező János, a Greenpeace igazgatója. És Kovács Vera, az Utcáról Lakásba Egyesület alapítója, munkatársa. Mielőtt belevágnánk, vázolnám ennek a következő másfél órának a struktúráját, forgatókönyvét. Az első körben egy kis összegzést kérek a polgármester úrtól, hogy beszélje ki ezt a 4 évet. Nem mindennapi 4 év volt. Kevés olyan ciklus van, ahol van egy Covid-járvány is, és háború is dúl a szomszédban, úgyhogy egy pár mondatban szeretném, ha reflektálna a munkájára, az ígéreteinek a fényében. Ezt követően pedig szakértő civiljeink segítségével végig fogunk járni témákat, a lakhatás és szociális kérdés témáját, a zöld ügyeket, fenntarthatóság ügyeket, a gender és roma reprezentáció kérdését, illetve az esélyegyenlőséget, az átláthatóságot és a fenntarthatóságot. Azt hiszem, mindent elmondtam. És akkor arra kérem főpolgármester urat, hogy néhány mondatban, néhány dologra reagáljon. Gondolatébresztőnek 3-4 kérdést itt beszúrnék rögtön az elejére. Mennyire volt nehéz a várakozásokhoz képest? Ezek a nehézségek, amik érkeztek, ezek valójában megjelentek-e lehetőségként? A kormánnyal folytatott párbeszéd, illetve a konfliktusok mennyire voltak meghatározóak, mennyire ez volt az, ami igazából rányomta a mindennapokra a bélyegét, és mivel elégedett, mivel nem, hogy egy ilyen közhelyes kérdést is feltegyek. Jó napot kívánok, nagyon szépen köszönöm a meghívást, és lehet, hogy nem ez lesz életem legkellemesebb beszélgetése, de hogy az egyik leghasznosabban, ma biztos vagyok. Tudják, van az a régi vicc, amikor egy öreg bácsi felül egy repülőre, és nem mondom végig, mert aki ismeri, az ismeri, és egyébként elég csúnya ahhoz, hogy aki ne ismeri, azt annak el tudja mondani. De a lényeg az, hogy az egész még a nyakomba is borul, azt nem gondoltam. Visszatérve arra a kérdésre, hogy mennyire volt nehéz. Nem panaszkodni szeretnék, inkább amennyire lehet tényszerűen elemezni azt, ami velünk történt. Ugye az első nagy válsághelyzet az a Covid válság volt, ami nem csak az új városvezetésnek volt egy nagyon nagy kihívás, hanem az egész világnak, hiszen ehhez hasonló pandémiás helyzet Európában tulajdonképpen majdnem 100 éve nem volt. Ráadásul egy ilyen helyzetben szerintem különösen fontos, hogy a különböző közpolitikai szereplők között legyen hatékony koordináció. Ez Magyarországon általában sincs, és még válsághelyzetben sincs, és ezért nagyon sokszor magunkra voltunk hagyatkozva, ami egyébként összességében az a helyzet, hogy segítette azt, hogy ezt a járványkezelést hatékonyan megoldjuk, mert egyszerűen én úgy gondolom, hogy a központi kormányzatnak a járványkezelési politikája egyszerűen nem volt jó. És akkor utána jött a másik válsághelyzet, az energiakrízis, illetve a háború, és azzal összefüggésben egy csomó egy napi szinten létező probléma. Ebből csak egyet szeretnék megemlíteni, hogy Magyarország és Budapest legfontosabb közlekedési járműveit gyártó cég ma jelenleg
tankokat gyárt Oroszországban és szankciós listán van. Tehát nem olyan egyszerű mondjuk karban tartani ezeket a metrószelevényeket. De nyilván az energiakrízis egy olyan közüzem esetében, mint a fővárosi önkormányzat, az egy egészen melbevágó helyzet, hiszen mi nagyon sok energiát fogyasztunk, főleg a közösségi közlekedésben, közvilágításban, vízszolgáltatásban, mindenben. Ez egy iszonyatosan megint egy nagyon, nagyon nehéz helyzet volt. Egy fokkal mégis hasznosabb, ha úgy tetszik, vagy jobban illeszkedik rá, az a minden rosszban van valami jó elv, mint a pandémiára, mert a pandémiában semmi jó nem volt. Az energiakrízisben annyi jó volt, hogy kiderült az, hogy a város egy csomó területen sokkal kevesebb energiával is el tud működni, és hogyha nincs ez a nagyon egyértelmű pofon, ami fölráz minket, hogy akkor nézzük már meg például a saját intézményeinket, hogy mennyi gáz, vagy távfőt, vagy áramot használnak, akkor nem derült volna ki, hogy van olyan fővárosi ingatlan, ami 80%-kal csökkentette a gázfogyasztását, és hát, hogy mondjam, mégis csak működik. Ebben a krízisben összességében azt gondolom, hogy a város szintén így helytált. Részben azért is, mert mi nem hívtuk le azt a blöfföt, amit az energiakereskedők rá testáltak tulajdonképpen a magyar állam működésére, és ha jól tudom, mi vagyunk az egyedüli olyan állami intézmény, amely tulajdonképpen napi tőzsdei árfolyamon elszámolt energiát vesz, ezzel gyakorlatilag a hatodát fizetjük, mint a legtöbb önkormányzat Magyarországon. Tehát ezt is túléltük. És akkor van a harmadik válság, hogy ezt túléljük-e vagy nem, ezt nem tudom. Ezt úgy hívják, hogy Orbán Viktor kormánya. És igazából, mivel az önkormányzati politika az egy ilyen tettekről szóló politika, ezért nem nagyon szeretek erről beszélni, de muszáj, mert valahogy úgy érzem, hogy még egyébként velünk, vagy a mi politikánkról odafigyelő világ sem ért, hogy ez mind jelent pontosan. A fővárosi önkormányzat 2019-ben a magyar GDP 0,52%-ából működött, ami egy olyan városban, ami a GDP 38%-át termeli, hát egy eléggé aprócska szám. Most ez a szám azóta 30%-kal csökkent. Tehát nominálisan nagyjából a pozíciónk az ilyen 50-60 milliárd forintot jelent éves szinten a kormányzati elvonások, de hogyha azt nézzük, hogy közben van egy infláció, tehát van egy reál értéken számolva, ez 90 milliárd forint per év, amiből nekünk kevesebből kell működni. És 90 milliárd forint rengeteg pénz. Nekünk mondjuk a 3-as metró felújítása, ami az elmúlt 10 év legnagyobb projektje, az 200 milliárd forint volt. Ez minden évben ennyi. Tehát, hogy ez egy fölfoghatatlan mennyiségű pénzelvonás, ami drámai mértékben korlátozza nyilván a működőképességünket, és valójában az, hogy a 24-es önkormányzati választásokig a fővárosi önkormányzat megőrzi a fizetőképességét, azt nem tudom garantálni. Úgyhogy ennek a tükrében arra a kérdésre, amit a közhelyesnek válaszoltál, nem tudom, hogy tudok-e válaszolni, mármint, hogy jelmeleztél saját kérdésedet, hogy mire vagyok büszke és mire nem. De nyilván megpróbálok. Hogy mire nem vagyok büszke, azt majd itt a kérdésekről adott válaszban elmondom. Hogy mire vagyok büszke, őszintén szóval az, hogy egyáltalán működünk. Tehát szerintem ez önmagában nem triviális. Büszke vagyok arra, hogy a Covid-járvány esetén a fővárosi önkormányzat intézményében volt a legkevesebb haláleset lakosságarányosan. Hogy a fővárosi önkormányzat Covid kezelését a halittanellátásban az Európai Bizottság beemelte a jó gyakorlatok közé, 10 európai példát hoztak föl a Covid kezelés kapcsán. Büszke vagyok arra, hogy soha nem mulasztottuk el azt a lehetőséget, hogy valamit megváltoztassunk a városban, amihez csak politikai bátorság kellett. Nyilván amihez pénz is kell, az nehezebb történet. De olyan nem volt, hogy politikai gyávosságból, opportunizmusból valamit nem csináltunk meg. Valami másokból lehet, hogy nem csináltuk meg, és akkor ezekre nem vagyok büszke, majd erről bőven fogunk beszélni. De hogy én arra büszke vagyok, hogy miközben azért pénzügyi és politikai és propaganda és média és nem tudom milyen nyomás alatt vagyunk, egy sokszínű koalícióban, amiben nem mindenki egyformán elkötelezett azok témán mentén, amikről most beszélgetünk, de összességében nem volt még olyan, hogy egy politikai döntésben nekem személyesen azt el tudom mondani, és ezt teljes, hogy most mondjam, őszintességgel a tükörbe is el tudom mondani, olyan nem volt, hogy egy döntést az befolyásolt volna, hogy politikailag rizikós. És ezért nem hoztuk meg. Ilyen nem volt.
Köszönöm szépen. Akkor most témánként megyünk végig, és azzal kezdeném, hogy a lakhatás és a szociális területet, illetve arra tennék javaslatot, hogy azt elemezzük először. Annyit még a játékszabályokról hadd mondjak el, hogy itt a panelisták közül bárkinek az egyes területekhez hozzáfűzni valója van, nyugodtan tegye meg, ha jelzi, hogy szólna, akkor természetesen megkapja a szót. De most először Kovács Verára nézek, aki az Utcáról Lakásba Egyesület alapítója, és téged is egy rövid összegzésre kérlek, hiszen nagy reményekkel vártátok a polgármesternek a működését. Elkészült a fővárosi lakásügynökség elindításáról szóló részletes javaslat. Hol tart ez most? Igen, köszönöm a meghívást én is. És nem a kérdésnél kezdem a válaszomat, lehet, hogy ez kedvező lesz, hanem egy részét legalábbis vissza fogom majd passzolni a főpolgármester úrnak. Először is az, hogy ha azt értékeljük, hogy mi történt a lakhatás területén, akkor nyilván az, hogy olyan szociális bérlakás pályázatok, nyugdíjas házi pályázatok tudtak megvalósulni, ahol minden eddiginél nagyobb számban és minden eddiginél rászorulóbb emberek, hajléktalan emberek juthattak lakhatáshoz, ezt nyilván el kell ismerjük, és ez az, ami szerintem így a szándékot meg a politikai bátorságot mutatja. De ugyanakkor, hogyha azt nézzük, hogy mit vártunk, és ehhez képest mi történt, mondjuk a lakásügynökség területén, akkor az viszont egy ilyen erős hiányérzet. És nem csak az, hogy nyilván amikor kitört a Covid, amikor kitört a háború, akkor az a szociálpolitikus kör, aki lakhatással foglalkozik, és nagy érdeklődéssel követte nyomon a lakásügynökség alakulása körüli híreket, sejtette, érezte, várta, hogy akkor itt lesznek változások, meglassulhat ez a folyamat. Ezek objektív akadályozó körülmények nyilván, de az, hogy erről mennyire lehetett tudni, mennyire lehet érteni, hogy áll ez az egész folyamat, vagy mennyire átlátható az, hogy most egyáltalán mi lesz a lakásügynökségnek a sorsa, az szerintem már így a kevésbé szerencsés fejlemények közé tartozik mindenképpen. És talán egy pár szót érdemel az, hogy milyen víziókkal lehetett neki menni a lakáspolitikai várakozásnak nyilván egy külső székből. Tehát először is így, hogy mit kezdünk a létező rendszerrel. Tehát, hogy a létező picike, nehezen fenntartható lakásállományt a lehető legigazságosabb pályázati rendszerben eltolni a falig. Ez az egyik történet. De a másik történet, hogy valójában tudjuk és érezzük azt, hogy hogy a lakáspolitika az önkormányzatokra van visszatolva, és nincs egy olyan központi kormányzati támogatás, normatív támogatás a lakáspolitikán, iszonyú szűk mozgásteret ad egyáltalán az önkormányzatoknak. Viszont még ezen a szűk mozgás téren belül is ugye maga a lakásügynökség lett volna az igazán paradigmaváltó lehetőség. Tehát most így már nem is az érem két oldalát, hanem lassan egy ilyen kockát forgatok itt ezzel a kérdéssel, de mindenképpen azt látjuk, hogy voltak a szociális érzékenységet és az ilyen létező rendszer igazságosságát javító törekvések, de hogy a paradigmaváltó lakáspolitikai víziónak a megvalósítása az viszont nem csak, hogy elmaradt, hanem hogy nem teljesen átlátható, hogy mi a helyzet. Illetve a másik történet az, hogy ami a lakásügynökséget illeti, én azt teljesen értem, hogy egy működőképesség határán egyébként nem befektetésekben gondolkodik egy önkormányzat. De ugye a lakásügynökség ez pont egy növekedési modell, amikor mondjuk egy lakás megvásárlásának az árából ugye 10-20-szal több ingatlan tud egy önkormányzat adott esetben kezelni. És ugye pont a szűkös lakásállomány egy kulcsprobléma, és ugye ez az egész kérdés itt válik mondjuk interszekcionálissá, hogy miközben sok tízezer ember költözik ki Budapestről, részben a lakhatás megfizethetetlensége miatt, és ezeknek a nagy része az agglomerációban landol, akkor ez megjelenik a közlekedésben, megjelenik a részvételben, tehát más olyan területekre is kihat a lakhatás megfizethetetlensége, amiről most számokat már nem fogok hozni, mert nagyon hosszúra nyúlik a hozzászólásom, de tehát, hogy maga a lakhatás megfizethetetlenség az összes mindannyiunk szakterületeire is kihat, amik a fővárosi politikáknak egyébként
szintén ugye kiemelt területei. Akkor átadnám a szót Karácsony Gergelynek. Fontos lenne, hogy arra is reagáljon, hogy miért nem jobb a kommunikáció ezek szerint a civilekkel, ha jól érzékelem, ez is egy erős hiányérzet túl azon, hogy ez a paradigmaváltás elmaradt. Igazából kevés dologgal vitatkoznék az, amit a Vera elmondott. De azért van néhány információ, ami lehet, hogy azért nem köztudott, mert ezek szerint nem teljesen transzparens, hogy mi történik, vagy mi hogyan történik. Egyrészt ugye a fővárosi önkormányzat az én főpolgármesterségem idején valóban tette arra erőfeszítéseket, hogy kimaxolja a rendelkezésre álló erőforrásokat, és egy sokkal igazságosabb módon ossza el ezeket. És ennek a keretében ugye rengeteg hajléktalanságból élő embernek tudtunk kilépést biztosítani, és önálló lakhatás, részben nyugdíjas apartmanházakban, részben önkormányzati bérlakásokban, de ugye ezek a lépések, ezekre joggal vagyunk büszkék, mert azért ezek nem olyan egyszerűen végigviendőek, tehát azért a lakhatási ügyek kapcsán, hogyha szabad egyfajta csalódottságon beszámolni. Tehát én azt gondoltam, hogy a mi világunk az ebben az ügyben olyan őszintén elkötelezetten egységes, és ez nincs így. Tehát azért nekem majdnem minden héten van egy olyan projektem, hogy egy konkrét kilakoltatásban megpróbálok valamelyik polgármestertársamat lebeszélni. Egy olyan ügyben, amikor hát szerintem nem föl sem merül, hogy ez helyes. De tehát ez mondjuk a jó része. És abban is egyetértek, hogy nem beszéltünk erről kellően is nem volt transzparens a folyamat, de azért néhány dolgot el tudok mondani, ami pozitívum. Egyrészt ugye a lakásügynökség kapcsán most az a két lépésben szeretnénk elindulni. Az egyik az, hogy elindulunk szeptemberben tulajdonképpen a saját még meglévő önkormányzati bérlakásainkat bevíve ebbe a rendszerbe, illetve kinyitva a magántulajdonosok felé. És ebben annyi tapasztalatunk van, hogy az első kerületben elindult kicsiben egy lakásügynökség modell, és akkor ennek a tapasztalatai alapján mi tudunk tovább menni, és szeptemberben indítjuk ezt a folyamatot. Ez elsősorban egyébként nem is azért fontos, hogy ettől nem várunk paradigmaváltást, de azért nagyon fontos, hogy legyen tapasztalatunk. Tehát igazából azt ugye látni kell, vagy ez nem látni kell, szóval szeretném láttatni, mert én nem láttam, amikor még nem voltam főpolgármester, hogy ezeknek a dolgoknak a végrehajtása, üzemeltetése, fenntartása az, hogy az egész önkormányzati szektorban legyen egy változás, hogy például elmagyarázzuk egy köztisztviselőnek, hogy a fővárosi önkormányzat miért ne vehetne bérbe lakásokat a magánpiacban, és miért hathatná ki ő. Ez úgy nem olyan triviális egy olyan típusú közigazgatásban, ahol egyébként sokkal rendes, becsületes ember dolgozik, csak egyszerűen ez nem olyan magától értetődően működik. És egy kicsit a beszélgetésünk, hogy csak igazából ezt a végig akartam mondani, de most jön elő belőlem, hogy igazából az egy nagyon-nagyon érdekes ilyen szervezet-szociológiai helyzet, hogy abból a világból, akiknek a reprezentásaival most itt ülök, és ilyen kellemetlen kérdéseket kapok, ugye ebből a világból nagyon sokan jöttek velem a Városházára. És hogy ez egy nagyon érdekes helyzet volt, hogy ők hogyan tudnak beilleszkedni, mennyire tudnak hatékonyan mondjuk egy egyébként viszonylag konzervatív, most a szó nem világnézeti, hanem szervezet-szociológiai értelemben konzervatív hivatalban elkezdeni dolgozni. Például Misetics Bálint ebben nagyon ügyes. Tehát ő be tudott illeszkedni ebből a logikába, és tudunk menni előre. Ami a lakásügynökségben a legfontosabb fejlemény az, hogy a fővárosi önkormányzat bizonyos Európai Uniós operatív programokból részesül, mert nem lehet őt kihagyni jogszabályoknál fogva. Ha lehetne, akkor nem lenne benne, ez nem kérdés. És ráadásul viszonylag aktívan lobbizunk, tehát a területfejlesztés operatív programról a fővárosi önkormányzatnak 85 milliárd forint fejlesztése lesz, és ebből 20 milliárd forint megy a lakásügynökség céljaira. Ez a pénz nincs egy nagyságrendben azzal a lakhatási válsággal, amiben élünk, tehát ebből sokkal több közpénzt kellene fordítani, viszont ennyi pénz a lakhatási célra az elmúlt 30 évben összesen nem volt a fővárosban. Ezért ezt azért tartom nagyon fontosnak, hogy elinduljunk, hogy legyen tapasztalatunk, hogyha több pénzünk lesz, akkor tudjunk jobb dolgokat csinálni, és a másik az, hogy vannak olyan típusú tárgyalásaink banki partnerekkel, akik a piaci árnál alacsonyabban, de nem szociális áron, és akkor kettő között egy óriási határon, amit még meg kell tudnunk találni, és ha megtaláljuk, akkor tudunk magánszektor bevonásával bérlakásokat fejleszteni ezres nagyságrendben. A programomban az szerepelt, hogy 10 év alatt
a jelenlegiről, ami azt hiszem, hogy a 4% környékén van Budapesten, 10%-ra emeljük a közösségi lakásszektor arányát. Tehát, hogy az összes lakhatás, tehát hogy egy 10% legyen az, ami vagy önkormányzati tulajdonban van, vagy valamilyen közösségi tulajdonban, vagy a lakásügynökségén keresztül van értékesítve. Ma azt gondolom, hogy ha őszinte akarok lenni, akkor 10 év múlva ezt a számot nem fogjuk még elérni, de nem leszünk tőle nagyon messze. Legalábbis, ha a következő 5 év egy kicsit könnyebb lenne, akkor szerintem meg tudjuk közelíteni. Ha őszinte akarok lenni, akkor nem fogjuk elérni ezt a 10%-ot, ami egyébként nagyon pici szám. Csak ugye relatív, hogy honnan indulunk. Úgyhogy ezt tudom mondani, hogy szeptemberben el akarunk indulni ezzel a modellel, hogy legyen tapasztalatunk, és nagyjából, hát azt gondolom, hogy 24 második felében érkeznek ezek az Európai Uniós források, amiből azért egy igen jelentős, tehát a történetileg nézve egy nagyon jelentős, a válság méretehez képest egy észrevehető összeget tudunk elkölteni erre a célra. Verától kérdezném, hogy civilként nyilván elemeztétek a költségvetést és a mozgásteret, is úgy látjátok, hogy ez egy olyan időpillanat volt, amikor nem volt meg a forrás, hogy felálljon ez az ügynökség? Szerintem azért ez elég objektív, igen. Tehát nem gondolom, hogy ne lenne ez egy nagyon forráshiányos környezet, meg nyilván mindannyian látjuk, hogy milyen elvonásokkal, meg költségvetési kihívásokkal küzd a főváros. Én egyébként a házkezelői tevékenység tesztelésével lettem volna jóval bátrabb, amennyiben akár évekkel korábban is el lehetett volna, és lehetséges is lett volna ezt indítani. Erről pár mondatot mondanám, mert igen, nem mindenki tudja. Hogy igen, ezt egy picit elmulasztottam az első hozzászólásomban, mert annyira belecsaptam a dolgok közepébe, hogy mi is ez az egész, amiről beszélgetünk, ez a lakásügynökség. Én az Utcárva Lakásba Egyesületnél dolgozom, és nekünk 3 lakhatási programunk van, amelyekből az egyik az egy házkezelésen alapuló lakásügynökség. És tulajdonképpen az, hogy mit tekintünk lakásügynökségnek, vagy mit nem, ez is már egy érdekes kérdés, de alapvetően a főváros számára készített javaslatunkban, amelyet a Városkutatás Kft-vel dolgoztunk ki, azt a meghatározást hoztuk, hogy egy olyan lakáspolitikai mozgásteret szeretnénk a főváros számára javasolni, amelyben az ingatlan állomány az vásárlás nélkül házkezeléssel és külső szereplők ingatlan állományának a bevonásával fog tudni bővülni. Mi az Utcárva Lakásba Egyesülettel egy nagyon pici lakásügynökséget üzemeltetünk, tehát pár tucat lakást kezelünk, viszont most már ezt 3 éve végezzük ezt a tevékenységet, és azt látjuk, hogy azzal párhuzamosan, hogy nagyon sok embernek jelent a lakhatás megfizethetőségi problémát. Itt van Budapesten jó pár ezer olyan ingatlan tulajdonos, akik egyébként az üresen álló lakásukat abszolút szívesen adják bérbe a piacinál alacsonyabb áron is akkor, hogyha az egyébként nagyon szürke albérletpiacon megjelenő problémáktól ők cserében mentesülhetnek. És ezt nem csak a saját terepi tapasztalatunk, házkezelői tapasztalatunk támasztja alá, hanem pont 2 évvel ezelőtt mutattuk be ugye ezt a javaslatcsomagot a lakásügynökség indítására, melyen a Városháza munkatársai is, illetve megbízottjai is dolgoztak, és hogy ennek a részeként készült egy kérdőíves felmérés is a lakástulajdonosok között, és elég számottevő volt a házkezelési tevékenység iránti érdeklődés, tehát tulajdonképpen ezekre az adatokra, vagy ezekre az információkra alapozva mondom, hogy lehet szakaszolni a tevékenység elindítását, és hogy van olyan, ami nem igényel nagy ingatlan beruházást vagy befektetést. Akkor kérdezném, hogy a jövőre vonatkozóan itt úgy hallom, hogy nem szükséges olyan nagy operatív programokra várni, hiszen van egy igény a lakástulajdonosok felől is, és van egy igény a
bérleti piacon is. Ha csak azt nézzük, hogy a 35 év alattiak 30%-a albérletben él, és esélye nincs arra, hogy új lakáshoz jusson, és ugye ismerjük a kormányzati lakáspolitikát, az elsősorban az új lakás, illetve a lakásvásárlást, tehát a lakástulajdonszerzést ösztönzi, ráadásul az gyerekvállaláshoz köti, egy csomó fiatal van úgy, hogy még nem mer elköteleződni, hogy hány gyereket vállal, és egyszerűen ők képtelenek talpra állni, hogy ebben esetleg a főváros tudna-e kezdeményező lenni, úgy, hogy összeköti az igényeket. Ráadásul még azt is hozzáteszem, hogy tulajdonosi oldalról is valóban nagy az igény, hiszen sokszor érzik azt a tulajdonosok, hogy nem tudnak mondjuk egy nem fizető vagy a lakástulajdonukkal visszaélő lakóval mit csinálni. Amit a Vera elmondott, az csak annyiban egészíteném ki, hogy van ráadásul még egy elem, ami egy önkormányzat esetében egy nagyon pozitív ér lehet, mégpedig az, hogy aki tőlünk bérel lakást, az adómentesen teheti meg ezt. Tehát, hogy ez is egy nagyon fontos előny, bár egyébként az önkormányzatok, akik próbálkoztak ilyesmivel, nem mindig használták ki ezt, mert ez egy bonyolult igazgatási feladat, mert maga az önkormányzat az nem kezel a főváros esetében sem lakásokat, sem más ingatlanokat, és oda telepíteni ez olyan belső átszervezést feltételez, amit szerintem meg kell tenni, mert az adóelőnyt azt ki kell használni. Szóval igazából az fontos látni, hogy ez a koncepció bekerült a főváros önkormányzat elfogadó településfejlesztési stratégiájába, és bekerült az operatív programokba, tehát hogy nem arról van, hogy ültünk 2 évig, és nálunk a házon belül van egy nagy vita egyébként a lakhatással foglalkozó kollégák között, hogy közpénz plusz beépítés, érdemi beépítése nélkül ez a modell működőképes-e vagy sem. Én meg úgy vagyok vele, hogy hát mi lenne esetleg kipróbálnánk, és tulajdonképpen ezért is nagyon fontosnak érzem, hogy elinduljunk ezzel szeptemberben. De ez nyilván nem, ez a paradigmaváltás még nem jelenti, de olyan típusú szervezeti és igazgatási tapasztalatokat eredményez, ami lehetővé teszi, hogy ez sok ezer lakással megcsinálja a fővárosi önkormányzat, de én abban nem hiszek, hogy ez valamilyen közpénzből, Európai Uniós pénz nélkül, ez olyan nagyságrendet meg tudna lépni, amire szükségünk van. Nézek Verára, hogy reagálna-e? Igen, nem az a célunk, vagy nem az a célom most itt, hogy ennek az ellenkezőjét bebizonyítsam. Tehát nyilván az van, hogy a lakhatás ügyében azért az egy eléggé erősen megjelenő elvárásrendszer, hogy egyrészt jelen van a lakhatás, mint közfeladat, ami értelemszerűen ugyanúgy pénzbe kerül, mint bármilyen más közfeladatellátás, és jelen van az őrületesen pörgő ingatlanpiac, ahol ugye úgy vásárolnak befektetési céllal emberek lakásokat, hogy abban kimondottan ne lakjon bérlő, hiszen úgy egyszerűbb részvényként gazdálkodni ezekkel az ingatlanokkal. És akkor valahol a kettő között mondjuk a lakásügynökségek terén megjelenik az az elvárás, hogy akkor így hopp, legyen önfenntartó, és hogy ez szerintem sincs. Tehát, hogy én is azt gondolom, hogy az a felelős vízió, amiben egyébként hozzárendelünk a lakásüzemeltetéshez forrásokat, és hogyha kivesszük ezt az egész ingatlangazdálkodást ebből a befektetői szemléletmódból és hogy mondjam, használati értéken lakhatási célú lakásokként tekintjük az ingatlanokat, mint ahogy a lakásügynökség tekinti, akkor az nyilván messze nem lesz annyira megfizetődő, mint a magán a bérleti piacon bérbeadni, vagy főleg befektetési tárgyként üresen hagyni őket. Úgyhogy szerintem az egyébként felelősségteljes és megfelelő hozzáállás, hogy ennek lesz anyagi ráfordítási igénye. Tehát én is a saját munkánk kapcsán ezeket az elvárásokat mindig nagyon messze tolom a saját működésünktől, tehát hogy még egy kicsiben is egyértelmű. Viszont a másik jó hír az, hogy minél több lakást kezel egy ügynökség, ugye annál inkább gazdaságosan fog tudni működni. Ami meg a másik elég nagy előny, hogy a fővárosnak azért nyilván megvannak a kezdőkapacitásai magára az ingatlan kezelésre. Tehát, hogy egy picit ilyen ellentmondásos, amit most mondok, hogy ugye nyilván ezt nagyban gazdaságos csinálni, nagyban sokba kerül, de ugyanakkor kicsiben kipróbálni meg magát a házkezelői tevékenységet nagyon kevésbe, vagy ilyen önkormányzati költségvetési szinten szinte semmibe. És amúgy vannak is olyan önkormányzatok, akik a hivatalon belül kezelik az ingatlanokat, tehát még csak szervezeti egységet sem hoznak rá létre.
De vannak olyanok is, akik önálló non-profitot, ahol nyilván így a szakmai mozgástér jóval nagyobb, de többe is kerül. Az biztos, hogy ez aktuális lesz a következő időszakban ez a téma, mert a albérletpiac az elképesztő módon száguld az árakkal. Most csak amikor idejöttem, megnéztem egy gyors kereséssel, hogy egy 35 négyzetméteres kelemföldi panellakásnak a bérleti díja az 220 000 forint körül tart, úgyhogy ez nagyon szükséges lenne. Viszont kavarnék egy következő témára. Herford Mariettához fordulok, aki két sapkában is itt van most velünk, roma nőként és nőként. Hadd kérdezzem azt meg, hogy azt a személyes kérdést, hogy milyen roma nőként Budapesten politizálni? Húha, belecsaptunk a közepébe. Hát jó estét kívánok én is mindenkinek, és köszönöm a meghívást, és kifejezetten köszönjük, hogy a roma női hálózat jelen van, és itt a roma nőket is képviselhetjük. Azzal kezdeném, mielőtt erre válaszolok, hogy mi a mi elmondatunk, és nagyon sokat beszélgettünk, meggondolkodtunk mi azon, hogy mi az, ami leginkább meg tud határozni minket és a roma nőket is. És mi azt a jelmondatot választottuk, hogy a roma nő az lehet, aki csak lenni akar. És ez nagyon érdekes volt a visszajelzések, mert hogy a férfiaktól kaptuk meg azt a választ, hogy de hát ez nem igaz. És valóban nem igaz, és nem azért, mert hogy a férfiak már megint kekeckednek a nőkkel, hanem azért, mert ma Magyarországon egy roma nő, de akár egy nő is, tehát hogy ezt most nem kell élesen elkülönítenünk, nem feltétlenül válhat azzá, akivé ő válni szeretne. És azt hiszem, hogy ez is meghatározza egy picit ez a bevezető mondat, hogy hát kb. Ilyen roma nőként politizálni, nem csak a fővárosban, hanem az egész országban. Egyébként azt gondolom, hogy a fővárosban könnyebb, mint az ország többi pontján. Tehát, hogy azért a főváros talán még egy nyitottabb és befogadóbb, vagy progresszívabb közösség, akár a roma közösség is, mint mondjuk vidéken. És hogy ezt látni, vagy ezt érezni, hogy még mindig nem természetes, hogy egy roma nőnek, akár önmagának, hogy ő beleszólhat a közéletbe, a közügyekbe, a közösségének az ügyeibe. És hogy kezdjem akár egy ilyen pozitív történettel, ami tudom, hogy nagyon sok esetben, amikor a fővárosról és roma ügyekről beszélünk, akkor az mindig az intézményi jelenlét, vagy az intézményi bázis megteremtése. És ugye idén januárban megalakult az új Romanoker, Budapesti Roma Kulturális Központ, művelődési ház, aminek nagyon örülünk. Azt hiszem, hogy ez egy első, talán nevezzük egy 0. lépésnek, amire tudom, hogy kollégák és barátok sokszor azt mondták, hogy a fővárosnak már egy régi adóssága a romák felé. És az is egy kifejezetten nagy pozitívum, azt gondolom, és most a saját nevemben is beszélek, és nem feltétlenül az egész roma közösség nevében, hogy egy roma nő vezeti ezt az intézményt, aki azt gondolom, hogy maximálisan alkalmas erre a feladatra, és el tud indítani egy nem csak kulturális, de egy közösségi életet is tényleg jelen tud lenni akár ez az intézmény a főváros körforgásában is. És nem csak azért, mert akkor a kultúrát népszerűsíti majd, hanem ez az intézmény akár egy ilyen szakmai központtá is tud válni. És azt gondolom, hogy a második lépés az pedig az is, most egy picit elkalandoztunk milyen roma nőként politizálni kérdéstől, de hogy hogyan tud ez az intézmény kinevelni egy új generációt, aki aztán a fővárosi akár politikai vagy közéletnek egy úttörője lehet, vagy akár a régieket megerősíteni, mert hogy ez nagyon hiányzik a fővárosban, mert ugye az anekdoták azok mindig azok az elődeinktől, hogy a romanoker elődje az egy milyen nagy szellemiségben adta nekünk az aktivistáinkat, meg a roma közszereplőinket, úgyhogy nagyon bízunk benne, hogy ez az utódszervezet is majd valami hasonlóra vállalkozik, főleg azért, mert az is célja egyébként, hogy akár a roma női mozgalmakat erősítse. És azt látjuk, hogy igény is van rá, tehát hogy mi a roma női hálózattal is azt látjuk, egyébként országosan próbálunk tevékenykedni, mi alapvetően egy informális kezdeményezés vagyunk, de hogy amikor Budapesten összehozunk akár egy kávéházat, hogy jöjjünk össze és beszélgessünk, akkor azt látjuk,
óriási igény van erre. És első körben arra, hogy azért a roma nőknek legyen egy biztonságos terepük, és beszélgessenek szakmai és szakpolitikai dolgokról is egyébként. És ahogyan itt elhangzott, és Vera nagyon jól mondta, hogy azért a mi szakterületeink azok nagyon fontos, hogy összhangban legyenek, vagy összekapcsolódjanak. Itt sok szó esett a lakhatásról, hát azt hiszem, hogy ha a roma kérdésről beszélünk, akkor a lakhatás is az egyik a legnagyobb problémája ma a romáknak, és szintén nem csak a fővárosban, hanem minden a másik, de a fővárosban is. Úgyhogy egy ilyen, nem tudom hány perc van egy kérdésre? Még van idő. Jó, majd így pislogj, hogyha már túl szaladtam. Hagyjunk majd időt a főpolgármester úrnak. Persze. Úgyhogy ez mindenféleképpen egy jó lépés, hogy tényleg van egy intézményünk, kapott az intézmény egyébként a Király utcában egy gyönyörű szép épületet, ami nyitott, és tényleg, hogy most ha már akarunk csinálni egy rendezvényt, akkor be tudunk menni valahova, mert eddig ilyen sanyarú sorsunk még sanyarúbb volt, amikor bármiféle rendezvényt akartunk szervezni, mert azt azért nagyon jól tudjuk, hogy egy olyan vagy egy olyan politikai környezetben élünk, ahol ha az ember ellenzékiként programot akar vinni, akkor nem mindenhol fogadják be. Ha meg roma dolgokat akar bevinni, akkor meg lehet, hogy még annyira sem. Úgyhogy ezzel egyébként nagyon sokszor szembesültünk. A másik, hogy akkor, amikor elindult, ugye talán még ez a Covid előtt volt, de lehet, hogy tévedek, és egyfelől érthető, hogy ezt a Covid megtörte, egy szakmai egyeztetés, amit a főváros hívott össze a főpolgár helyettes úr, Kerpefronius Gábor civilekkel, hogy milyen intézményt szeretnének, és akkor elindult egy ilyen párbeszéd, ez össze is lett hívva, azt hiszem, hogy 2-3 alkalommal, de ebben is lehet, hogy tévedek. És én kérdeztem a barátokat és kollégákat, hogy egyébként ez az egyeztetés azóta folytatódik-e, és úgy tudják, hogy nem, de az is lehet, hogy csak már nem ugyanazok a szereplők vannak meghívva, tehát hogy ezek az egyeztető platformok, ezek a találkozási lehetőségek is elmaradnak és elmaradtak. Miközben azért itt a fővárosban lehetne és talán lenne még kivel beszélgetni, egyeztetni. És akkor ilyenkor mindig ajánlom a roma női hálózatot is egyébként. És miközben pedig tényleg olyan akár nagyon fontos témákban is, amiről itt a kollégák is beszélnek majd. Mert az, hogy egy ilyen pilot vagy pozitív programot kiemelünk és kiépítünk, ezek nagyon fontosak, csak ezt az egész rendszer szintű problémát nem oldják meg. Tehát, hogy van egy jó gyakorlat, mint akár a támogatlak program is, aminek látjuk azért, hogy milyen fontos azoknak, akik ebbe a programba bekerülnek, és végre komplexen kezel ügyeket, tehát hogy nem csak lakástámogatást ad, de próbál tényleg képzéseket is biztosítani. Csak ugye az a probléma, hogy látjuk, hogy milyen magas árakkal kell szembenézni annak, aki ma az albérletpiacon próbál találni magának valamit. Ugye nincsen a szociális bérlakásrendszer, azért az egy ilyen baromi versenyhelyzet van érte. És akkor közben még az van, hogy aki romaként akár egy nagyobb családdal ki akar venni albérletet, az szinte lehetetlen. Tehát, hogy ezzel így napi szinten találkozunk, és napi szinten hívnak fel családok, akik egyébként tisztességgel, becsülettel dolgoznak, és nevelik a gyerekeiket, hogy egész egyszerűen úgy hívják, ha felhívják akár a céget, vagy a közvetítő céget, az első mondat az az, hogy gyerekkel és romáknak nem. És akkor még itt pluszban ugye említettük itt a problémák mellett a háborút, hát azért ugye a főváros is egy nagy arányban kapott Kárpátaljáról menekülő romákat, akik szintén számtalan más helyzetben támogatásra és segítségre szorulnak, és ugye ők ugyanabban a helyzetbe kerültek, hogy most ugyan bekerültek egy befogadó helyre, vagy akár nem tudom, a Fonyódi üdülőbe, vagy a BMSK-ba, vagy idős ellátásba, de hogy egész egyszerűen nem tudnak onnan tovább lépni. És itt mi nagyon sok egyébként kárpátaljai roma nővel vagyunk kapcsolatban, és egész egyszerűen nem is tudnak, hiszen nem tudnak bekerülni a munkaerőpiacra, mert nincsen végzettségük, soha nem dolgoztak, hiszen ők otthon a gyerekeikkel voltak otthon. Aki dolgozott, most nem tudja megoldani, mert van, aki például 21. kerületben lakik, de a 8. kerületben kellene dolgoznia, és egész egyszerűen ilyen kivitelezhetetlen dolgok. Tehát,
Most annyi gondot és problémát tudnék felsorolni, de akkor, hogy így összegezzem, amit mondtam itt a Kuszasságban, az az, hogy azt hiszem, hogy egy nagyon fontos nulladik lépés a fővárosban az az, hogy van egy új intézményünk, aminek nagyon örülünk. A másik az az, hogyha tényleg ezt az intézményt szakmailag jól akarjuk használni, akkor ott azért még jól meg kell erősíteni, és nem csak politikailag, hanem anyagilag is. És a másik pedig az az, hogy nem tudom, hogy hol akadtunk el itt a kezdeti egyeztetésekben, hogy ez miért maradt el. Még egy kérdést hadd tegyek föl, hogy mennyire vagy elégedett a reprezentációval. 2,5 éve talán volt egy beszélgetés, amelyet vállalta a főpolgármester ugyanúgy, ahogy ezt a mostanit is, és ott roma civilek bizony kemény kritikákat fogalmaztak meg. A néha is Setét Jenő egészen konkrétan azt mondta, hogy az a pohár nincs félig tele, hanem teljesen üres, azaz semmi nem teljesült abból az ígéretből, hogy a roma reprezentáció a főváros vezetésében megjelenjen, illetve a fővárosi intézményekben. Ezt hogy látod? Most úgy látom, és lehet, hogy nem vagyok teljesen benfentes, hogy sajnos ez még mindig igaz. És én is visszanéztem a beszélgetést, és köszönöm, hogy emlékeztetsz erre, mert ez egy nagyon fontos visszajelzés, mert most próbáltam megnézni például azt, hogy a fővárosi közgyűlésben mennyi nő van. Viszonylag kevés. Tehát, hogy nem csak ott tartunk még egyébként, hogy mondjuk nem szeretem ezt, mert én egy picit ettől ráz a hideg, hogy részarányosan, hogyha a romák a főváros 10%, akkor legyen legalább a képviselet is 10%. Muszáj valami számokhoz tartanunk magunkat, és én ezt tudom, és legyen, de hogy az lenne a jó, hogyha ez természetes lenne, hogy akár a romák és a roma nők is jelen vannak, akár a főváros vezetésében. Viszonylag sok kerülettel vagyunk kapcsolatban egyébként, vagy akár csak önkormányzatokkal, intézményekkel, és ugye sokszor fordulnak hozzánk, akár nevezzük magunkat roma szakembereknek, vagy aktivistákhoz, hogy egyáltalán hogyan kezdjék el megszólítani a romákat. És mi azt nagyon sokszor mondjuk, hogy egy-egy aktivista, vagy egy-egy civil szervezet ehhez kevés. Ugye azok, akik aktívan jelen vannak egy kerületben, vagy egy településen, ez egy megint másik helyzet. De hogy egész egyszerűen az, hogy mondjuk egy-egy önkormányzatban, vagy akár a fővárosban nincs egy olyan ember, aki ezért akár felelős legyen, aki folyamatosan kapcsolatot tarthat akár a romákkal, aki jelen van, és tényleg szakmailag tudja ezt működtetni. Az, hogy ma még mindig arról kell beszélnünk, hogy nem tudom, hát ha majd a nemzetiségi mandátum megoldaná a mi helyzetünket, hogy benne legyünk egyébként a fővárosi döntéshozatalban. Szóval hogy mi mindig tele vagyunk ilyen kérdésekkel, mert valóban nem beszélhetünk még valós roma reprezentációról a fővárosban sem. Hát akkor sok minden elhangzott, reprezentáció, találkozási platformok hiánya, lakhatási programok romáknak, fel van adva a lecke. Igen. Kicsit visszatérve a lakásügynökségre. A lakásügynökség, annyit érvelek mellette, hogy tényleg kérdés, hogy miért csak itt tartunk még vele, de hogy az pont azt a nagyon súlyos és tényleg egyébként egészen felháborító mértékű és elkeserítő mértékű diszkriminációt, ami az albérletpiacon van a romák esetében, az egyébként a lakásügynökség tulajdonképpen nagyon jól tudná kezelni, tekintettel arra, hogy az önkormányzat ugye belép a bérlő és a bérbevevő közé, és aki a tulajdonos, az természetesen azt kapja, hogy van egy kiszámítható jövedelme, és nem kell foglalkozni a lakással. Viszont onnantól kezdve a fővárosi a belépő önkormányzat az, aki a bérlőket kijelöli, és ott ezt a diszkriminációt felül lehet írni. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos lépés lehetne az albérletpiacon meglévő nagyon súlyos diszkrimináció visszaszorítására. Elnézést, hogy megszakítom, csak a Vera ehhez hozzáfűzne valamit. Köszönöm, és nagyon rövid leszek. A lakásügynökségnek az általunk is kidolgozott javaslatában kimondottan benne van ez, hogy a diszkriminációmentességet is célozza, tehát pont ez a házkezelési tevékenység, ez, hogyha 0 forint
megtakarítást jelent, vagy kiadást is jelent, akkor is egy olyan fajta nyereség, hogy szerintem a mostani szűkös önkormányzati lakáspiac és a nagyon farkas törvények alatt levő albérleti piac nagyon durván erősít a romák elleni diszkriminációra. Mi az Utcáról lakásba egyesülettel csináltunk egy kulcskérdés nevű oldalt, ami az albérletkeresés tapasztalatait mutatja roma családok szemével. És azt hiszem, hogy egy telexes videó kísért el roma fiatalokat albérletet keresni, tényleg katasztrófa a helyzet. Amint viszont mondok, hogy így, hogy csak pár százalék önkormányzati bérlakás érhető el a fővárosban, viszont a romák olyannyira rossz lakáskörülmények között élnek, hogy a nagyon szűkös önkormányzati bérlakás állományban viszont lakosságarányosan felülreprezentáltak, és amúgy meg őrületesen nagy a verseny a szociális bérlakásokért. Ez egy olyan láthatóságot teremt, mint hogyha a romák lakosságarányosan több segítséget kapnának, holott ez tényszerűen nincs így. Tehát, hogy az, hogy ennyire szűkös a lakásállomány, az egyébként a létező diszkriminációs folyamatoknak nagyon-nagyon rosszat tesz. Tehát, hogy ez egy ilyen ördögi kör, amiben egyébként így az albérleti piacon is tovább gyűrűzik, úgyhogy szerintem ilyen szempontból is iszonyú fontos kihívás a lakásügynökségnek az elindítása. Nagyon örülök, hogy szóba került a Romano Kermé, valóban a fővárosi önkormányzat nagyon fontos intézménye. Szerettük volna ezt az átalakulást mi sokkal hamarabb. Nem voltunk elégedettek az előző vezetéssel, és szerettünk volna váltani. Ez részben azért húzódott el, és akkor itt egy kicsit visszadom a labdát a reprezentációt illetően, mert egyszerűen a fővárosi roma önkormányzat hozzájárulásával lehet csak vezetőt kinevezni, vagy leváltani. Ez az intézmény, ez van. Jogszabályok előírják, és én azt érzékelem, és lehet, hogy rosszul, és akkor inkább csak nem visszadom a labdát, csak kérdezek, hogy szerintem jó lenne, hogyha a roma integrációért és a romák esélyegyenlősége megteremtéséért dolgozó civilek egy lehetőséget látnának ebbe, és a szó legjobb értelmében elfoglalnák. Mert ott azért nagyon furcsa emberek vannak. Ezt most így finoman és óvatosan mondom, de amikor a Romanokernek új vezetése lett, és akkor megnézte a különböző szerződéseket, és azokat, amelyeket, hogy mondjam, a közérdekkel nem összeegyeztethetőnek tűnt, fölmondott, hirtelen megváltozott a fővárosi önkormányzat hatalmi struktúrája. Tehát, hogy én azt nem tudom megígérni, hogy a pártok akár az én unszolásomra, vagy bármire több roma jelöltet fognak indítani. Én ezt nem tudom. Tehát a roma reprezentációt azt nem tudom egy főpolgármesteri varázspálcával megváltoztatni. De az, hogy és az intézményeken belül, amire... Igen, ott viszont van válaszom. De a fővárosi roma önkormányzat ez egy nagyon fontos partner. Egy akadályozó partner, vagy akadály is lehet, és egy nagyon nagy támasz is. És azért ez úgy finoman szólva, hát hogy mondjam, az utóbbit, azt még ott nem volt olyan konstelláció, hogy én ezt ilyen láttam volna. Úgyhogy én ezt csak úgy föl szeretném vetni. Amit szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy ahol tudunk, nem csak egyszer, és most ez nem reprezentációs kérdés önmagában, már részben az is, hanem egyszerűen az egész fővárosi igazgatásnak, a belső szervezeti kultúrának az átalakulását is jelenti. Az nagyon fontos, hogy van egy roma gyakornoki programunk, a Roma Reverzitásszal, a fővárosi önkormányzat és most már a fővárosi cégek fogadnak gyakornokokat, és mivel mi folyamatosan keresünk jó és elkötelezett kollégákat, és nyilván ha valaki fiatal, az legalább ennyire előny, mint hátrány, de most inkább tekintsük előnynek. Tehát én nagyon szeretném, hogyha sok roma hátterű vagy identitású ember dolgozna a fővárosi önkormányzatban, a fővárosi cégekben, és ez kifejezetten ezt támogatja ez a program, amiben már második éve megy. Ez szerintem egy fontos kezdeményezés, és én ettől sok mindent várok. Nyilván nincsenek ilyen csettintésre bekövetkező paradigmaváltások, hogy ezt így mondjam, de hogy azért ez egy nagyon fontos folyamatot indíthat el, és én ettől sokat várok már rövid távon is. És az még, hogy... De kell ehhez tehát nagyon jó, hogy van egy roma verzitásos gyakornoki program, de egyébként meg itt a fővárosban nagyon sok roma értelmiségi örömmel jönne, szerintem, ha megkeresnék. Hát, de nyitott kapu vagyunk. Tehát szerintem olyan nem volt, hogy valaki beadta az önéletrajzát, és ne kaptunk volna lecsaptunk volna le bárkire. Tehát ezt én
Én inkább azt látom, hogy valahogy nem, és lehet, hogy azért, mert itt is kommunikáción kéne javítani. Erre még visszatérek egy gondolatra, és valóban van ez a támogatlak program, ami szerintem nagyon fontos volna, és van egy másik program, amelyiken nem romákat céloz, és akkor itt átmennék egy kicsit az esélyegyenlőség, meg a diszkriminációmentesség kérdésére, hogy elindítottunk egy olyan oktatási pályázatot, ami egyébként sajnos nem ér el, tehát megint az van, hogy jó a cél, csak nyilván nagyságrendekkel több pénz kellene, ez a bizonyos trambulin pályázat, ami tudomásom szerint az egyedül olyan fővárosi ösztöndíj pályázat, ami nem az díjazza, hogy a felső középosztály kitűnő gyerekei kapnak egy kis pénzt, hanem kifejezetten szociális rászorultság alapján megy, és nem a tanulmányi eredmény, hanem a tanulmányi eredményben bekövetkező változás az, amit díjaz. És szerintem ez nagyon fontos fejlemény, mert azt hiszem 3. éve adtuk át, és nagyon jól működik, és az hozzám visszajelzések alapján a pedagógusok, a nehezebb sorsú gyerekek felkarolásával elkezdő pedagógusok nagyon szeretik ezt a programot. És akkor volt még egy dolog, amit arra akartam utalni. Találkozási platform. Ja, igen. Igazából az van, hogy a fővárosi önkormányzat megpróbálta valahogy rendszerben átgondolni a civil társadalommal, szereplőkkel való egyeztetésnek a formáit, és ezért ilyen ad-hoc, egyébként hasznos megbeszélések helyett 3 munkacsoportban kialakított, rendeletben szabályozott egyeztetési platformok vannak, és lehet, hogy ez az átalakulás a korábbi kicsit ad-hocnak tűnő kapcsolattartás helyett egy struktúráltabb rendszerben, de lehet, hogy akkor a fürdővízzel a gyerek is elveszett, és hogy akkor nem alakult ki. Például ebben az esélyegyenlőséggel foglalkozó munkacsoportban van egyébként rengeteg roma ügyben is, de nem csak roma ügyben aktív civil szervezet. Lehet, hogy kifejezetten kellene egy roma integrációval kapcsolatos munkacsoportot is létrehozni, ezt a rendelet egyébként lehetővé teszi. Tehát szerintem ebből volt ez az átalakulás. Ezt nem tudom kellő mélységben, de olyan biztosan itt is abszolút nyitott kapuk vannak, tehát nincs olyan szándék, hogy ne lennénk aktív párbeszédben ezekkel a civil szervezetekkel. 1 percben csak fordulok Mariettához, hogy női esélyegyenlőség kérdésében, ha egy kicsit kiebb-nyitjuk a szempontrendszert, ott mit látsz, hogy sikerül-e elérni azoknak a szolgáltatásoknak a nőket, amelyek hát fontosak lennének, és ugye ez is egy markáns elem volt a választási kampányban, hogy a nők például a családon belüli erőszak tekintetében szolgáltatásokhoz fognak jutni. Jó, hogy nem a fővárosi cigány önkormányzattal folytatjuk, mert reméltem, hogy nem kerül ma szóba, de egyébként csak bocsánat, mert nem hagyhatom szó nélkül, hogy akkor ez így legyen egy ilyen közös nyilatkozatunk, hogy szerintem mindannyian nagyon örülnénk, hogyha itt is történne egy radikális változás, és tényleg egy olyan partnersége lehetne a fővárosi roma önkormányzat a fővárosnak, ami valóban legitim és előre mozdító lehet. Szerintem ugyanaz történik egyébként, és most egy picit szubjektíven is mondom ezt, női ügyekben, mint roma ügyekben is, hogy valószínűleg nagyon sok minden történik, csak kevésbé látható. Ugye részünkről az van, hogy mi keressük a lehetőségeket, és nem feltétlenül látjuk és találjuk, és ugyanez van a másik oldalról, hogy nagyon sok esetben az önkormányzatok is keresik azokat, akiket akár be tudnak vonni egy-egy programba. És aztán sokszor jönnek hozzánk, hogy egyébként nem tudom, a támogatlakban nem találtunk romákat, ez most csak egy példa, nem feltétlenül támogatlakba vagy ösztöndíj programba. Miközben rajtunk keresztül egyébként lehet, hogy sokkal egyszerűbben elérnék. És ugyanezt látom, hogy és ez is ilyen személyes tapasztalat, akár egy bántalmazott családból kilépő nő, és ez a rendszer szintű probléma, és nem az önkormányzathoz kapcsolódó, hogy egész egyszerűen nincsenek ilyen tapogatózók vagy fogódzók. Tehát, hogyha van is, akkor nem feltétlenül tudnám én ma, hogy hova kell fordulni, vagy mit kell tenni. Tehát, hogy lehet, hogy felhívnék egy-egy civil szervezetet, de nem, és azon keresztül eljutnék valahova, de hogy ma... ha akár a rendőrséghez akarnék fordulni, az nem működik, tehát hogy ezek jó, majd felvesszük a problémát, de egyébként tényleg az ember egy picit egyedül érzi magát ebben a rendszerben, ami nem azt jelenti, mert aztán kiderül, mikor beszélgetünk, és nem csak a főváros képviselőivel, hanem tényleg bármelyik önkormányzattal, hogy vannak
segítő rendszerek, akár vannak segítő támogató programok, csak ezek nem feltétlenül elég transzparensek. És lehet, hogy nekem nem azért, mert én nem minden nap ezt böngészem, mint mondjuk a roma civileket, vagy a roma ügyeket. De hogy tényleg egy picit így az információ áramlás, az szerintem jó, hogyha jobban működik. Akkor egy gyors választ kérnénk Karácsony Gergelytől arra vonatkozóan, hogy egyrészt ezek a hálózatok, ezek a főpolgármesteri hivatal által egy kicsit energizálva vannak-e, kerületi programokról tudunk. Ez az egyik, a másik meg az, amit még Marietta feszegetett, hogy itt a kárpátaljai roma menekültekkel kapcsolatban azok a befogadó intézmények, amelyek nem alkalmasak egyébként nők és kisgyerekeknek a befogadására, azzal kapcsolatban lesz-e valami változás, vagy tud-e a főváros valami olyan gyerekbarát intézményt találni hosszú távon, hogy ne idős otthonokban, meg hajléktalan szállókon kelljen élniük? Valóban van több olyan fővárosi intézmény, amely a menekült krízis idején ezt az új feladatot kapta, és mivel elhúzódott az egész háborús konfliktus, ezért most egy ilyen nagyon furcsa állapotban vagyunk, mert nem tudjuk, hogy akkor most merre kéne elmozdulni. Hajléktalan szállóban egyébként hál' Istennek, vagy nem hál' Istennek, szóval nézőpont kérdése, mert ugye ez részben azt is jelenti, hogy kevesebb ilyen hely van, de hogy igazából már egyébként nem használt idős otthonokban, illetve egy gyerektáborunk van, és egy másik tulajdonképpen alapvetően gyerek ellátásra használandó intézményünkben vannak menekültek. Mi egyébként, mint munkáltató megpróbálunk ezekkel a családokkal kommunikálni, tehát az apukák, az itt lévő férfiak közül azért többen, meg a hölgyek között is, bár ott kevésbé volt olyan típusú munkaerőigénye meg tudott jelenni, tehát próbáltunk őket kicsit itt meggyökereseni Budapesten. Nehéz ügy, mert ugye ez egy krízis helyzetre kialakított gyors reakció volt, és ennél jobb dolgot kitalálni nehéz, nyilván rosszabbat meg nem szeretnénk, miközben ez okoz egy valódi problémát, például a fonyódi táborunk az éppen pont a romanokernek a nyári tábora, tehát hogy akkor nem tudom, melyik ujjamba harapjak. Most eszembe jutott a reprezentáció, hogy azért azt szeretném elmondani, hogy nekem 4 főpolgármester helyettesem volt, 2 fiú, 2 lány. Ez lehet, hogy azért valamit, de most nem akarom elviccelni. De például a programomban szerepelt az a pont, hogy a fővárosi cégek igazgató tanácsában legyen legalább egy harmados nemi reprezentáció. Ezt nem sikerült elérnem, mert a pártok úgy érezték, hogy nem nemi kvóták vannak, hanem pártkvóták vannak. Ez tényleg, ez sajnos így alakult. Ami pedig a családon belül erőszak ügyét, illetve megint a lakhatáshoz átzsilipelő ügyét szóba hozzam. Ugye a fővárosi önkormányzatnak nincsenek családvédelemmel foglalkozó intézményei vagy hálózatok, ugye ez a kerületeknél vannak, és a kerületek egy része egyébként elindított szerintem nagyon jó programokat. Amivel mi ebbe be tudnánk szállni, és az kifejezetten lehetne egy fővárosi specifikus feladat, már általában véve a fővárosnak szerintem az a helyes, a saját nagyon szűk, de azért mégiscsak meglévő bérlakásainak a hasznosítása kapcsán, hogy olyan városszerte létező problém, tehát hogy is mondjam, például az, hogy hajléktalan emberek kiléptető lakást adni, azt szerintem a fővárosi önkormányzatnak a feladata, azért is tűzték ezt ki célul, mert egyszerűen nálunk van a legtöbb ilyen típusú intézmény. És a védett házaknál is, tehát az, hogy a erőszak elől menekülő családoknak valamilyen védett otthon biztosítani, az is így lehetne egy fővárosi feladat, mert az egy kerületen belül nem megoldható. Elindultak mindenféle kezdeményezések, hogy akkor a kerületek így egymást kisegítve ajánljanak föl lakásokat, hogyha valakinek el kell menekülni, akkor ne a 3 sarokra arrébbra meneküljön, hanem valahol a város másik végébe. Ezekből nem sok minden lett. Viszont most benne vagyunk egy Európai Uniós programban, amit hát jövő héten van eredményhirdetés, és nem tudjuk, megnyertük-e, de mondták, hogy menjünk oda öltönybe, tehát lehet, hogy akkor mégis meg fogjuk nyerni. És abban egyébként pont a Veráikkal közösen van benne védett házakról is. Jó, én megmertem, én politikus vagyok, tehát én mikrofon kapok, akkor össze-vissza beszélek. Szóval abban nagy reményeink vannak, mert az egy 2 milliárd forintos projekt, aminek egy része beruházás, egy része pedig ilyen nagyon fontos soft projekt, és pont a védett házak az egyik fókusza, ha jól tudom. Jó. Okay. Akkor most áttérünk a részvételiség kérdésére, és köszönöm a türelmeteket itt az utolsó 2 téma civil szakértőitől, hogy egy kicsit itt az utolsó harmadra szorult ez a 2 téma, pedig mind a 2 nagyon fontos.
fókuszban tehát a részvételi költségvetés és a budapesti lakógyűlés, de még mielőtt a konkrétumokra rámennénk, hadd kérdezzem meg Merényi Miklóst arról, hogy mennyivel részvételibb az önkormányzatiság most 2023-ban, mint Karácsony Gergely vezetését megelőző időszakban, éreznie változást, és szakértőként ezt hogy látja ezt az elmúlt 4 évet? Hát érezni, mert 19 előtt mi nem nagyon tapasztaltunk ilyet a főváros részéről, tehát projekt szinten mondjuk a térközt említhetném, volt ilyesmi, de hát nem volt intézményesítve, nem volt ilyen szándék igazából az előző városvezetéstől, de egy picit én is messzebbről indulnék, mert nem szeretném, hogyha abban az irányba mennénk el, hogy ilyen technikai dolgokról beszélgetünk most, mert mondhatnám persze, hogy tök jön, hogyha lenne idegen nyelven is egy részvételi program, meg nem tudom, ilyeneket, de nem ez a fontos. Szerintem az emberek, hogyha erről a frázisról hallanak, hogy részvételiség, akkor igazából azt szeretnék, hogy valahogy egy picit ez a város ez ilyen demokratikusabb legyen, és azokra az ilyen demokratikus válságtünetekre valamit tudjon mondani a kormány, vagy a városvezetés, amiről ez a mai nap szólt igazából. És egy kicsit szétbontanám ezt a részvétel dolgot. Ugye a társadalmi részvétel az alapja mindennek, és erről beszéltünk eddig. És ebben a tekintetben csak, nem tudom, választópolgárként tudom ezt a kérdést megítélni, de hogy azt én örömmel látom, hogy az, ami a programban is szerepelt, hogy igazából Budapest ez nem a gazdasági lobbiknak, meg a kiváltságosoknak működik, és nem csinál direktben kirekesztő dolgokat, tehát hogy nekünk civileknek nem kell kifejezetten ilyen témákban a főváros ellen küzdeni, ennek örülni tudok. Akkor egy picit közelebb lépve... Azt hiszem, ezt ki lehet hangosítani. Kicsit közelebb lépve a politikai részvételhez, a politikai részvétel a képviselet útján, ugye ez is a részvételhez tartozik, akkor érezzük azt, hogy beleszólásunk van a dolgokba, hogyha egyébként a képviselőink is képviselnek minket, és szerintem 2019 egy nagy változást hozott abban, hogy azok a városi ügyek, amikről egyébként nem szólt a politika 2019 előtt, közlekedésügy, parkolás, zöld kérdések, stb. Azok napirendre kerültek, és a mai napig egyébként napirenden vannak, ennek én személyesen nagyon örülök. És hát itt is van egy olyan dolog, hogy az ellenzék kudarcai miatt mondjuk így tulajdonképpen az a képviselet, amit itt talán elvárnánk a fővárostól és a fővárosi politikusoktól is, az úgy nem tudott megadatni. Egyszerűen azért, mert ezekben az ügyekben, amikor a kormánnyal a főváros ellentétbe került, akkor egyszerűen nem tudott hatékonyan ellenállni a kormánynak egy csomó esetben. És ezt szerintem az emberek is érzik, tehát amikor arról beszélünk, hogy részvétel, bele tudunk-e szólni a dolgokba, akkor ebben nyilván sok mindenkinek van egy hiányérzete. És ennél egy picit konkretizálnám is ezt a dolgot, vagy lejjebb hoznám a földre. Szerintem egy csomó olyan városi ügy van, amit helyi aktivisták tolnak itt Budapesten. Felírtam párat, Budai Várliget, atlétikai stadion, vagy mondjuk most legutóbb ez a Zuglói Városközpont, amire a budapesti éves költségvetést, ezt most ugye, ha jól értem, akkor elköltötte a kormány, hogy ezekben én egy kicsit azt érzem, hogy a városvezetés, meg a budapesti politikusok azok így cserbe hagyták azokat az aktivistákat, akik egyébként ezek ellen a beruházások ellen küzdöttek. Jó, szóval, hogy ez a képviselet, és akkor most egy kicsit elkanyarodnék arra, amiről itt most beszélni szeretnénk, az állampolgári részvétel, a közvetlen beleszólás is ezeknek a technikái. Szerintem, tehát itt de ebben a körben tényleg nem lenne jó technikai dolgokra beszélni, és hogyha ez egy ilyen politikai térbe kerül, akkor ez egy nagyon rossz vita lesz. Tehát szerintem, amikor a fővárosi közgyűlésben én mindig meghallgatom, hogy mit mondanak mondjuk a részvételi költségvetésről, tehát ez nem egy jó vita, ez egy hosszú távfutás, tehát itt erre nem projektekként kell gondolni, hanem ez egy ilyen hosszú távú dolog, és itt 3 részre szeretném szétbontani, és itt is mondok jó és rossz dolgokat, hogy hogyan tud ez megvalósulni, és akkor ennek az első pontja az szerintem az átláthatóság. Én ugye a K-monitorban alapvetően ezért dolgozom, tehát mi egy tisztább közéletért dolgozunk, és alapvetően a főváros ez ugye 19-ben elköteleződött egy Ez a Minimum nevű program mellett, ami átláthatósági vállalásokat tartalmazott, és miközben egyébként én annak örülök, hogy a 2000-es évek áldatlan állapotaihoz képest mostanra azért sokkal jobban
tisztábbak az önkormányzati közélet, tehát a Kálmán ekkor alapult, tehát mi a Hunvald és a Verókféle ingatlan Panamák idején jöttünk létre. Tehát ilyenek szerencsére nincsenek, de én azt látom, hogy az átláthatóság területén egyébként nem volt jelentős előrelépés 2019-hez képest, tehát mi ezt egyébként auditáljuk rendszeresen, ezt meg is küldjük a fővárosnak, és ezt a választások előtt is még meg fogjuk csinálni, úgyhogy itt meg lehet ezeken az értékeléseken javítani a 24-es választások előtt. Egy konkrét példát szeretnék kiemelni, és akkor ezt remélem, hogy nem tudom, nyitott kapukat döngetek itt is, ez a szerződéseknek a nyilvánossága. Tehát mi, amikor a kormánynak az átláthatatlanságát mondjuk egy Európai Uniós szinten bíráljuk, akkor nagyon szeretnénk rámutatni arra, hogy hello, önkormányzati szinten a fővárosban kim vannak a szerződések. Most ezt nem tudjuk elmondani, pedig ezt egyébként a programban is olvashattuk, és ez a minimum program is tartalmazza. És egyébként Csehországban és Szlovákiában 10 éve ez már működik. Ugye a főváros ezt nem teszi közzé, tehát azt hiszem így szerepelt a programban, hogy csak akkor lépnek hatályba ezek a szerződések, hogyha nyilvánosságra kerülnek, akkor egy ilyen szerződéssel lépett volna hatályba. A nyilvánosság a másik, amiről szeretnék beszélni az átláthatóság mellett. Itt ugye szerintem egy ilyen strukturális probléma van, tehát hogy a fővárosnak nincsen tévéje, rádiója, újságja, és ez szerintem egy olyan dolog, ami lehet, hogy egyébként jó lett volna egy picit többet dolgozni, tehát hogy nyilván ez azért egy adottság. Szerintem ez a részvételi programoknak a népszerűségén is meglátszik, hogy ezek az eszközök nem állnak a főváros rendelkezésére, és mi mondjuk civilként, amikor munkát végzünk például az említett civil munkacsoportokba, akkor azért rossz érzés, hogy ezt így nem látjuk viszont semmilyen médiumban. És akkor az utolsó ilyen összetevő, mondjuk, az ügyfélközpontúság és a szolgáltató szemlélet, ami szerintem szintén az alapja annak, hogy állampolgári részvételről beszélhessünk. Itt szintén a programban olvastam egy olyan ígéretet, hogy egy 24 óra egy zöld szám lenne, ahol problémákat lehet bejelenteni. Ugye ez nem valósult meg, valamikor sétáltam a Rákóczi úton, ami, hát ha jól tudom, akkor ez a fővárosnak, most a Tesszára nézek, mert a 8. kerület és valahogy a főváros között van, és ott egy ilyen szétvált padot látva gondolkodtam el azon, hogy ezt vajon hol kéne bejelentenem, és akkor egy kicsit böngésztem az interneten, de őszintén nem találtam meg rá a megoldást, miközben mondjuk vannak kerületi jó gyakorlatok, például a 6. kerületben jól tudom, ott most már ilyen rohamosztagok vannak, akik egyszerűen kimennek, és néhány percen belül megoldják élő Facebook közvetítéssel ezeket a problémákat. Szóval, hogy ezt a fajta, de hogy most nem akarom ezt ilyen nagyon, nagyon konkrét példákra levinni, de hogy azt gondolom, hogy a fővárosi cégek igazából egy olyan fekete doboz, ami egy csomó kerületi, meg civil kezdeményezésre jövő problémánál hát így megakasztják a dolgot, és hogy ebben lenne jó változásokat látni. És akkor most térek rá a közösségi részvételi programokra, és akkor utána talán még erről a lakógyűlésről is fogunk egy picit beszélni. Mi ezzel sokat mondjuk így lobbiztunk, meg sok szakmai anyaggal próbáltuk meg ezt a folyamatot támogatni. Szerintem ezek jó folyamatok. Ugye az említett strukturális problémák nyilván rányomják erre is a bélyegüket, tehát hogy ez nem ér el annyi embert, amennyit egyébként érdemelne, de hogyha megnézzük azt, hogy mire költötték el, például Budapestiek az elmúlt 2 évben ezt az 1 milliárd forintot, amit a közösségi költségvetésbe elköltöttek, akkor én azt gondolom, hogy baromi jó dolgokra költötték el, és hogy ennél jobban szerintem nem tudta volna a városvezetése sem elkölteni ezt a pénzt, és reméljük, hogy ezek meg is fognak valósulni, ezek a fejlesztések. Ezen a területen igazából nem tudnék olyan érdemi kritikát megfogalmazni, tehát van egy intézményépítés, van ennek egy kodifikációja, ezeknek mi őszintén örülünk, és talán egy olyan szempont van, ami egyébként hajléktalan ellátás, lakhatás egy csomó területen bejön, ez a kerületekkel való koordináció, amit itt sem tapasztalunk. Én szerintem most végeztem, és akkor még beszélünk szerintem egy picit majd a lakógyűlésről. Oké, akkor mielőtt arra rátérnénk, itt azért kihangosítom a sok kritikát is, mindenképpen térjünk ki arra, hogy nem tudott hatékonyan ellenállni a kormánnyal való vitában és a polgárok képviseletében a főváros. Ez egy nagyon fontos kritika volt. Az átláthatóság hiánya szintén
és az, hogy miért nincs nyilvánosság, ami egyébként kapcsolódik a többi témához is, ugye például a romák lakhatási programjáról oly keveset tudni, vagy a trambulin sem annyira evidens, hogy az minden érinthethez eljutott. De onnan kezdeném, amit te mondtál az elején, hogy végül is így több demokráciát szeretnénk, és nyilván az önkormányzat ennek egy nagyon fontos intézménye lehet. De azért mondjuk amikor elhangzik vagy felmerül ez a téma, hogy akkor főváros és kormány közötti háború, meg viták, meg nem tudom micsoda, akkor bennem mindig úgy bennem van az, hogy ezt hogy egyszer így szeretném úgy elmagyarázni, hogy tehát mi nem tudunk háborúban állni, mert nekünk nincs fegyverünk. Tehát a kormány és a főváros viszonyát úgy kell leírni, hogy egy olyan focipályát, vagy nem egy olyan foci meccset, ahol fölmenjük a pályára és egymásnak gólokat rugunk, hanem az egyik csapat a bíró, és egyébként közben még a szabályokat is megváltoztatja, és a kapuja az fele akkora. Tehát, hogy ez nem egy, tehát az, hogy nem jogállamban élünk, és hogy klasszikus értelemben Magyarország már rég nem egy liberális demokrácia, azért az alapvetően meghatározza azt, hogy mi milyen körülmények között dolgozunk, és ezért ezt a részét én ezt máshogy látom, és ebből következik egy csomó minden, hogy mi ebben a közegben próbálunk érvényesülni. És most kifejezetten házhoz megyek a pofonér, hogy elmeséljek egy történetet. Ugye a főváros nagyjából több mint 30 éve a fővárosi önkormányzat lámpaoszlopaira egy régi spanyol tulajdonú cég rakhatott ki plakátokat. Ezt a céget megvette a Garancsi István, a Fidesz egyik. Ez a szerződés lejárt most nem olyan régen, és még újra kiírtuk ezt a tendert, tudva azt, hogy könnyen lehet, hogy nem lesz rajta nagy verseny. Hiába volt teljesen transzparens, meg bárki pályázatott volna, csak egy ember pályázott. Mi pontosan tudtuk, hogy mi ezt a szerződést nem kötjük meg, akkor másnap kijön egy kormányrendelet, és megköti helyettünk. És akkor ebben a helyzetben mit csinál egy főpolgármester? Nem egyértelmű. A tender szerint sokkal többet kell volna fizetnie, nincsen politikai reklám, és az ellenzék kampányolhat a rámpaoszlopokon. Ha megkötötte volna a fővárosi önkormányzat ezt a szerződést, amit mi beterjesztettünk, akkor sokkal jobban járt volna. De ellenzéki narratíva, akkor ugye befekszünk a NER-nek. Ezért most az van, hogy a Garancsi kevesebb pénzt fizet, ezenek a plakátokon engem fognak majd meg az ellenzéki polgármestereket lejáratni a kampányban, az ellenzék viszont nem rakhatja ki a plakátait. Tehát most melyik a jó döntés ebben a helyzetben? Minimum nem egyértelmű. Csak azt akarom mondani, hogy ez nem úgy van, hogy mi egy ilyen finn típusú demokráciában így kell, hogy érvényesítsük az átláthatóságban a demokrácia, hanem egy ilyen illiberális demokráciában próbálunk helyesen döntéseket hozni, és néha ez nem magától érthető, hogy mi az. És most nem csak a dilemmát akartam kirakni az asztalra. Én egy dologra büszke vagyok. Azért ez az önkormányzat a cégekkel együtt elkölt évente egy olyan 600 milliárd forintot. Azért ez nagyon sok pénz. A legnagyobb botrány, most az időzőjelbe teszem, az az, hogy el akartuk adni a városházat, amit nem akartuk eladni. Ez volt a botrány. Tehát igazából a fővárosi önkormányzat gazdálkodása kapcsán szerintem megalapozott kritika, ami nem tényleg ilyen szánalmas, erőszakos, ilyen magyar nemzet origó színvonalú hülyeség, ilyen szerintem nem volt. És én erre eléggé büszke vagyok. A legnagyobb közbeszerzés, amit mi kiírtunk, az a Transparency International validálta. És nem azért validálta, hogy tehát nem kértünk tőlük semmit, hanem kértük a szakértelmüket, ez a láncít felújítása volt. Tehát a mi közbeszerzéseinken 3-4 cég el szokott indulni, és hát az nyer, aki a legolcsóbb. És ezek között valahogy még soha nem volt egyébként Mészáros Lőrinc és társai. És a szerződések miért nem nyilvánosak? Az a helyzet, hogy a budapest.hu az katasztrofálisan trágya, tehát én nem tudok mit mondani, borzasztó. Egyébként dolgozunk egy új honlapon, tehát azért ez egy nagyon nagy munka, nem állunk rosszul, és hamarosan kijön. Azért ezek a szerződések kint vannak. Csak a kutya, én nem találom meg a honlapunkon, tehát hogy lehet, hogy azért se, de nekem, amikor én valami pampogok... Én sem. Na, de szóval a történet szempontjából majdnem mindegy, hogy ki van a honlapon, csak nem lehet megtalálni. Csak azt akarom mondani, hogy emögött nincsen politikai szándék, hanem egyszerűen az van, hogy a budapest.hu fejlesztése az egy sok 100 millió forintos fejlesztés. Ráadásul
nem akartuk külső cégre bízni, fel kellett építeni egy saját programozó csapatot, akik egyébként szerintem nagyon ügyesek, és már elég jól állunk. Tehát igazából ennek az az oka, hogy rossz a honlap, és katasztrofálisan rossz. Tehát pont olyan, mint a tarlós idején, és tényleg én sem találok meg rajta semmi. Őszintén, tehát ez így van. Ez egy jogos pont. És csak még egy dolog, mert hogy nagyon megy az időnk, és szerintem nyilván biztos majd lennének még kérdések. Van egy területünk. Még van egy nagyon fontos téma persze, és a Jancsitól félek a legjobban valójában. Ha tudtuk volna. De az, hogy ez egy hosszú távfutás. Tehát igazából beszéltem el arról, hogy a civil világból sokan jöttek velem főpolgármesterként. Amikor Lee Mariette, aki kitalálta a járókelőt, bejött a hivatalba osztályvezetőnek, akkor a félhivatal szívinfarktus kapott. Mert úgy volt, hogy a járókelő az ellenség. Tehát, hogy behozzuk az ellenséget a várba, és nyilván ez most viccelek, és nyilván ez nem így van, és nem tudom micsoda, de azért az egy sok hatás, amikor ezt a kultúraváltást végigvinni, és még egyszer mondom, nagyon szuper, elkötelezett, becsületes, és tényleg a városért tenni akaró kollégáim, hát más típusú rutinok alapján mennek. Megint csak egy fél mondat, hogy a fővárosi önkormányzatnak van egy nagyon furcsa sajátossága a magyar közigazgatáshoz képest, hogy a legtöbb főosztályvezetőt például a Demszki nevezte ki. Tehát a Tarlós nem csinált politikai tisztogatást, ennek megfelelően egy ilyen nagyon régi és elkötelezett csapat van, de hogy ezek az új impressziók, szóval ez egy furcsa kombináció, mindegy. Csak azt akarom mondani, hogy ebben a kultúraváltásban megyünk, és igazából mi is tanuljuk ezeket, tehát hogy tök jó, hogy látom azt, hogy Párizsban milyen a részvételi költségvetés, de ugye az nem, ugye Nagy Feró mondta, hogy Amerikából bejön a zene, csak a közönség nem jön be hozzá, tehát hogy ezeket a dolgokat mi adaptáljuk egy magyar környezetre, és megpróbáljuk ezeket jól működtetni, és mi is tanulunk ezekből, és azt a kultúraváltást szeretnénk végigvinni, azt a hosszú távfutást, amit említettél. És akkor még egy dolog, ami szerintem fontos. És megmondom őszintén, hogy nekem okoz egy némi kognitív diszonanciát, amikor az előző fővárosi közgyűlésben nem voltak frakciók, és a képviselőknek nem volt semmilyen stábja. És amikor meghallgatom napirend előtt a Fidesz frakcióvezető hosszú tirádáját akkor, hogy mekkora barom vagyok, és miért van ennyi tanácsadóm, és pontosan tudom, hogy ezt a napirend előtt itt egy olyan tanácsadó írta a fővárosi Fidesz frakcióban, aki növeli azt a tanácsadó létszámot, ami miatt én most nem vagyok hülyézve, akkor az egy kognitív diszonanciát okoz, és akkor ilyenkor mindig bemondom azt, hogy meg mindig lediktatúráznak minket, hogyha visszahoznám a Tarlós-féle SMS-t, na hát ott az tényleg az volt, hogy nem voltak frakciók, napirend előtti, meg interpelláció, meg ez összes ilyen parlamentáris dolog, ami azért a fővárosi közgyűlés egy kicsit parlamentszerűbb, mint az önkormányzat túlnyomó többsége, akkor van bennem egy kognitív diszonancia, de összességében, amikor lenyugszom, és vége van a közgyűlésnek, és megiszom a citromfű teámat utána, akkor mindig azt gondolom, hogy nagyon helyes, hogy itt van demokrácia, van ellenzék, annak van csapata. Az ellenzék persze olyan, amilyen, arról nem tehetek, de hogy nem azért olyan, amilyen, mert nincsen mondjuk egy Fidesz frakciónak nincs egy szakértői stábja. Nagyon röviden Miklóst kérném arra, hogy a lakógyűlésről még egy pár mondatot beszéljünk, tényleg nagyon röviden. Ugye ez az a részvételi eszköz, amit most nagyon kritizálnak, szájbarágósan, propagandisztikusnak tartják sokan, egyébként nem csak a kormánypárti médiában, hanem olvastam máshol is. Ott nem? Oké, hát akkor... Tehát mit tud mondani a kritikusoknak, de előtte meghallgatnánk azért a civilek. Én ezért szeretem volna behozni ezt a témát, szóval én alapvetően ezt egy politikai akciónak tartom. Ugye az eddigi részvételi eszközöket megtárgyaltuk a nyitott Budapest munkacsoportban, erről nem beszéltünk, tehát szerintem így ez elválik ilyen szempontból a többi eszköztől, de ilyen, mint ilyen, most ez az én értékítéletem, de szerintem oké. Én egy szempontot szeretnék behozni, és igazából aztán lehet, hogy nem tudom, azok a kampány kézikönyvek, vagy nem tudom, amik alapján ezek a kérdések születtek, azoknak van igaza. Én szerintem ezeket érdemes lenne egy picit újra gondolni. Szerintem a láncid kérdése az elég lett volna ehhez az egész sztorihoz. Azt gondolom, hogy az a 3 kérdés, ami a fővárost érintő elvonásokról szólt, ezek igazából lezárt kérdések, tehát ezek évek óta tartanak, és a főváros nem tudott mobilizálni ezek mellett, vagy ezek körül a kérdések körül nem tudott társadalmi támogatottságot felmutatni
nem tudta odaállítani az embereket, hogy mondják azt, hogy basszus, ne vegyék el a fővárostól. Nem tudta ilyen szempontból megformálni. És szerintem ez kommunikációs, tehát egy ilyen eszközzel kommunikációs szempontból ezt már nem lehet reparálni. Tehát szerintem ezekkel nem ér el sikert, és ezzel szeretném szembeállítani a Lánchídnak az ügyét, ami szerintem egy baromi jó dolog, hogy erről egyébként dönthetnek a budapestiek, és szerintem világosan látszik, én nem tudom, ezt látom egyébként azok közül, akik erről nekem vélemény nyilvánítottak, hogy ez mobilizálja az embereket, mert ez tényleg mobilizál. Tehát itt vannak ellenzők, vannak, akik támogatják, vannak civilek, akik kampányolnak mellette, tehát ez valóban mobilizálja az embereket, ez egy valódi kérdés. Szerintem ez bőven elég lett volna, és szerintem ilyen kérdésekről kellene szóljon a várospolitika, és nem valamiféle ilyen a képviseleti munkát, vagy az ilyen mozgósító politikai munkát pótló látszat kérdésekről. Nem értek egyet veled, de végülis nem dolgunk, hogy mindenben egyet értsünk. Ebben azért látom ezt máshogy, mert az előbb teljes joggal te is felvetetted azt, hogy miért nem adunk nagyobb nyilvánosságot bizonyos ügyeknek. Az a helyzet, hogy ennek a lakógyűlésnek valóban az érdemi kérdése tényleg az a Lánchíd. És egyébként ez pontosan lehet tudni, hogy azt, hogy a Lánchídon milyen járművek mehetnek át, ez a kérdés, ez bármennyi is furcsa, de hogy ez így nagyon így a várospolitikai vitáknak a homlokterébe fog kerülni, és egyébként nagyon jó vita, mert nagyon sok mindenről lehet beszélni ennek a kapcsán. És mi egyébként pontosabban nem én, a kollégáim azok kétségbe voltak esve, le fogjuk magunkat szavaztatni, ne csináljuk, van egy álláspontunk, csináljuk, toljuk, ne legyen ilyen részvételi dolog. Tehát nagyon sokan ettől nagyon féltek, egyébként a civilek is, akik egyébként akarták, hogy ez legyen. De én meg azt gondolom, hogy ez iszonyatosan fontos, mert tehát nyilvánvaló úgy, ahogy eddig éltünk, úgy nem lehet élni. Tehát ez kész. Tehát ez nem fenntartható sem globálisan, sem lokálisan, sem egyéni szinten. Tényleg nézzétek meg, hogy hány aszmás gyerek van Budapesten, és akkor csak egy számot mondom. Tehát ez így nem oké. De ez nem attól fog megváltozni a város, amiben élünk, meg a világ, amiben élünk, hogy majd megpróbálunk többé-kevésbé rátermett és többé-kevésbé az ügyek súlyát felismerni képes politikusokat megválasztani, hanem attól, hogy elkezdünk ezekről beszélni, és elmagyarázzuk az embereknek, hogy az nem jó, hogy a belvárosban egy szűk hídon egyéni gépjármű forgalom van, mert ennek semmi értelme. És hogy ezt meg kell tudni beszélni. És hogyha leszavaznak minket, akkor nem volt igazunk. Ugye a reprezentatív felmérésekben, amióta megy ez a kampány, nagyon nagyot fordult, és ma a reprezentatív, megbízható, tényleg szociológusák által megírt rendes, kiegyensúlyozott kérdésekben is nagyon nagy többsége van a Lánchíd új forgalmi rendjének. Mind a két kérdést én írtam egyébként, csak ugye van egy politikus énem, és akkor egymással vitatkoznak. Na mindegy. Úgyhogy szerintem ez nagyon fontos volt ez a kampány, és a fenntarthatóság szempontjából szerintem ez egy iszonyatosan fontos dolog, hogy a budapestiek nagyon gyorsan adaptálódnak ezekhez a zöld várospolitikai beavatkozásokhoz. Más nálunk sokkal demokratikusabb, meg ilyen deliberatívabb, nyilvánosságú társadalmakban ez a folyamat sokkal több időt igényel. Szerintem ez fontos. De ha nem lenne egy politikai kontextus körülötte, akkor negyen annyi ember szavazott volna ezen a dolgon. Ez az egyik. A másik. Igazából az a helyzet, hogy minket meg akarnak ölni politikai, gazdasági értelemben. Most ezt nem akarom dramatizálni, mert nem vagyok egy Stockholm-szindrómás ember, aki azon kesereg, hogy akkor most mikor vágják el a torkát, hanem megyünk előre és csináljuk a dolgunkat. De hogy szerintem az, hogy egyszer az életben, ebben az 5 évben egyszer a főpolgármester írjon egy levelet, hogy az az önkormányzat, amit vezet, azt a magyar kormány meg akarja ölni, és ezt leírja egy levélben. És megkérdezi tőle azt, hogy figyelj, pesti polgár, szerinted ez oké? Szerintem ez nem olyan, mint a nemzeti konzultáció. Bocs, ez nem olyan, hogy arról szól, hogy Orbán Viktor kimegy Strasbourgban, megszavazza az összes szankciót, majd hazamegy és fölgyújtja magát, és az, hogy 97% nem ért egyet. Ez nem ugyanaz. Én nem szavaztam meg a mi elvonásainkat. És én nem arról kérdezem az embereket, hogy a nem változható műtéteket lehet az óvodában csinálni. Arról kérdezem, hogy figyelj, Debrecen, ami egyébként kapott a kormánytól egy csomó rezsitámogatást, felvetett egy csomó hitelt, tényleg ki van tömve pénzzel, fel annyi villamos jár, mert fölment a villamos energiára. Tehát ők erre a kérdésre, amit én most felteszek a budapestieknek, nem azt válaszolták, hogy de járjon a villamos, mert klímaválság van, és különben is a Covid óta most valahogy visszaáll a közösségi közlekedésnek a népszerűsége, nehogy már most azon spóroljunk, hogy a 4-es, 6-os 10 percenként jár. Szerintem ezek a kérdések lehet, hogy sokaknak nem fontosak. Nekem, mint főpolgármester,
más a láncid is nagyon fontos természetesen, sőt bizonyos szempontból az fontosabb. De hogy igazából mi ebbe halunk bele. És én ezt el akartam mondani a budapestiek, és meg akartam tőlük kérdezni azt, hogy figyelj, szerinted ez oké? És bocs, lehet, hogy ez, és egy ilyen levél nyilván, amit kiküldünk 1.400.000 példányban, az megpróbál egy olyan nyelvet alkalmazni, ami nyilván az egyetemi professzornak bugyuta, az iskolázatlan embernek meg túl bonyolult, megpróbáltunk valahogy egyszer eljutni a postaládákba. És tényleg nagyon-nagyon nyomás, nagyon sokan egyébként számomra fontos civil emberek mondták azt, hogy figyelj Gerő, kommunikációra költsetek. Nincs pénzetek semmire, akkor legalább kommunikáljatok. De én, figyelj most őszintén, tehát... Felmerült, hogy nincs nyilvánosság, tévé, igen, rádió, újság. De most, tehát mit változtatna a magyar nyilvánosság nyomorán, hogy a fővárosi önkormányzat elköltene 3-4 milliárd forintot évente egy ilyen újságra? Most nyilván a pártok összevesznének, hogy mennyit szerepelnek benne, a végén lenne egy propaganda újság, ami pont olyan, ugyanaz szar, mint a Metropol, csak ellenzéki, mert nagyon nehéz ennek ellenállni, és mi változna? Semmi. Azok az emberek, akik ránk szavaznak Budapesten, azok a Telexet olvassák, meg a 24.hu-t, meg a HVG-t, és azok megírják az ügyeket úgy, ahogy egyébként egy becsetés újságnak meg kell írni, és abban bízom, hogy ők ezt el fogják olvasni. Abból a 3 milliárd forintból, bocs, de én a hajléktalanoknak adok kiléptető lakást. És 3 milliárd forintból iszonyatosan sok mindent lehet csinálni be a városba, úgyhogy nem köttünk ilyenre. Egyszer tényleg a saját munkavállalóink vitték ki a levelet, nem is jutott el mindenhol, mindegy, de a város 90%-ba kivitték. 5 évben egyszer azt gondolom, hogy az belefér, hogy elköltünk 100 millió forintot arra, hogy minden postaládából ott legyen benne a felhívás, hogy figyelj, minket meg akarnak ölni. Pesti polgár, tudjad azt, hogy ezzel játszunk. Szerintem ez belefér, és az, hogy egyébként rengetegen szavaznak, és a Láncid ügyét egyébként ez föltolta, és az egy más szempontból nagyon fontos ügy, azt szerintem összességében Budapestet egy demokratikusabb helyé tette, én ezt gondolom. Akkor átevickélünk a zöld területekre, végül és nem utolsó sorban a rettegett Mező Jánoshoz, aki a Greenpeace-nek az igazgatója. 2030-ra van kitűzve az a cél, hogy Budapest karbonsemleges legyen, ehhez elég sok lépést kell megtenni. Időarányosan hogy látja a szakértő, hogy állunk ebben? Jó estét, sziasztok! Köszönöm én is a lehetőséget. Ha nem gond óra, akkor egy kis magyarázatot adok a vitához, vagy a vitának egy keretet. Mi 18-ban publikáltunk egy Zöld Budapest programot, ami az akkori összes szereplőt, ellenzékit is, és akkor még Tarlós Istvánt is vártuk a vitába, és hogy csatlakozzanak. Egyébként, ha jól emlékszem, Tarlós Istvánnak kívül mindenki csatlakozott is, többek között főpolgármester úr is. És ebbe megjelöltünk kb. 15 nagyobb területet, 4 nagy fejezetcím: tiszta város, zöld város, takarékos város és reziliens város, ami a klíma alkalmazkodás miatt fontos, és 50-60 részterületet. Ezt most az idő rövidsége miatt nem fogom értékelni, tisztelem az időtöket, de hogy ez az egyébként nagyon nehéz történések után is ez az anyag áll, ezt most újra olvastam. Nincs olyan terület, amin nem érdemes vitatkozni, mert elment mellette az idő. Ugyanis az életünkről szól, az egészségünkről, és arról, hogy túléljük-e a 21. századot. De a vita keretéhez még hozzá kell tennem azt, hogy a környezetvédelem ügye az nem ismer országhatárokat. Tehát a legmagasabb szintű nemzetközi kooperációval és nemzeti szintű kooperációval oldható meg. Itt ebben az esetben a főváros és a kormány szoros együttműködésével, ami, hát, hogy is mondjam, nem optimális. Nincs meg ez az előfeltétel, ahogy Gergő is egész részletesen ezt elemezte. Nem csak energiára fogok éppen ezért reagálni. Kezdem a pozitív hírrel, a jó hírrel, pár ilyet fogok említeni. Szerintem nagyon nagy dolog, hogy van klíma- és környezetügyi főosztálya Budapestnek. Ezt szeretnénk nemzeti szinten is elérni, ugyanis ha nincs környezetvédelmi minisztérium, akkor nincs egyszerűen egy olyan szervezet, vagy szervezeti egység, és olyan vezető, akivel
tárgyalni lehetne, aki képviselné az ügyet. Szerintem ez egy nagy előrelépés strukturálisan. Ugyanígy szerintem nagy előrelépés, hogy van a zöld ügyeknek, a zöld területi ügyeknek osztálya, és van képviselete Bardóczy Sándor személyében, akivel egyébként kidolgoztuk az egész koncepciót még 16-ban, hogy a városaink hogy lehetnek sokkal zöldebbek és klímaadaptívabbak. Úgyhogy ez a kettő, ez strukturálisan szerintem nagy eredmény. Tehát itt most a tájépítési osztályról beszélek. Ami szemléletben szerintem nagy előre mozdulás az az, hogy a mostani vezetésnek van ökológiai vagy zöld szemlélete. Vagy legalábbis tudunk róla vitatkozni. És vannak közös halmazok, nem csak a értékszinten, hanem a program szintjén. Nyilván a mi álláspontunk mindig sokkal zöldebb, mert ez a Greenpeace feladata, és mi ebbe hiszünk. És akkor most jön a fekete leves, illetve egy csomó jön ebből. A közlekedés az egy olyan terület, ahol szerintem jogosan kritizáljuk a fővárost és a főváros vezetését. Elég sokat beszéltél az egészségügyi dolgokról, a levegőtisztaság pont ilyen. Két olyan terület van, amiben a fővárosnak szerintem egész nagy mozgástere van, bár itt is vannak kormányzati kompetenciák, az egyik a közlekedés, és ez érinti az energiát jelentősen, a másik a klímaalkalmazkodás. A közlekedés területén a szennyező járművek kitiltása nem történt meg. Ez egy kampányígéret volt. Első körben és sürgősen az Euró 1-2-3 dízelt és a benzines Euró 1-2-es járművek kitiltása. Nem fogom végig sorolni a sort, de a szennyező hajók, a szennyező turistabuszok kitiltása, a tömegközlekedés átszervezése, itt egyébként egész sok pozitív fejlemény is van, és tudom, hogy ez a legforrásigényesebb, és ez is kormányzati, meg EU-s támogatást igényel. Itt is a szennyező dízelbuszok lehető leggyorsabb lecserélése az, ami rendkívül fontos. Ugye itt a kampányban volt szó zöld zónáról, dugódíjról, nagyon sok technikai, meg városszervezési, közlekedésszervezési megoldás van. Szerintem ez részletkérdés. Mindegyik lehet jó, és kivitelezhetik nagyon rosszul. De az, hogy ebben nem történt semmilyen előrelépés, azt nagyon sajnálom. Volt közösségi gyűlés, ott is voltunk, ennek a kommunikációját hadd kritizáljam meg, szerintem ez egy kincs, hogy ilyenek vannak. Ez a demokrácia ünnepe. Az eredmény is szerintem nagyon jó lett, szakmailag is. Ennek és az előző közösségi gyűlésnek is a kommunikációja nagyon-nagyon gyenge volt. És nem értem, hogy miért. Ez minden város főpolgármester... Ezt tegyük hozzá, mert lehet, hogy nem mindenki tudja, hogy az a klímáról szólt az előző közösségi gyűlés, az nem a költségvetésről, hanem kifejezetten a klímahelyzetről. Igen, és volt egy a közlekedés tiszta levegőt érintő is, és nagyon jó eredmények születtek. És ha jól emlékszem, reprezentatív volt ott a budapesti lakosság. Tehát ez egy teljesen jó lehetőség, ezt a kincset használni kéne, ennek az eredményét használni kéne. Energia pont az a terület, ahol szerintem a fővárosnak jóval kisebb a felelőssége, mint a kormánynak. Az energia a legforrásigényesebb terület, a fővárosnak példát kell mutatnia, és itt is vannak vitáink, a fővárosi intézmények, a főtáv kapcsán, a fosszilisek kivezetése, vagy hogy mit tekintünk zöld energiának, a biomassa égetése, vagy a hulladék égetése szerintünk nem az. De van kérdésem is például, hogy a fővárosi intézmények, vagy nagyobb cégek, mint a főtáv, megújulóra való átállás, itt most leginkább a földhőre gondolok, vagy napenergia, ezzel kapcsolatban lesz-e koherens terv, vannak-e céldátumok? Nyilván a céldátumokat nem tartjuk elég ambiciózusnak, sokkal jobb a mostani klímastratégia, mint az előző, de szerintünk nem elég ambiciózus, ezt nyilvánosan elég jól megkritizáltuk, tehát ennek utána lehet nézni. Ennyit az energiáról, mondok most egy pozitívumot, a zöld területekkel kapcsolatban óriási fejlődés történt. És nem csak azért, mert a Bardóczy Sándor személye egy komoly szakmai hitelesítő pecsét, hanem azért is, mert akár a Radó Dezső terv, vagy akár az, hogy van végre koherens terv a zöld területek
működtetésére, fejlesztésére és a zöld infrastruktúra értékét elkezdték a helyén kezelni, még nincs az értékén, de már elkezdték, ez szerintem nagyon fontos. Itt a vitáink elsősorban arra koncentrálódnak, hogy elég-e a 6-ról a 7 négyzetméter per fő, szerintünk egyáltalán nem, de értjük azt is, hogy ez nagyon nagy ugrás lenne. Itt van a kormányzatnak egy nagyon nagy felelőssége, tehát egy új zöld infrastruktúra törvény, keretrendszer kell, és egy új adótörvény, ami megtiltja vagy jelentősen megadóztatja a zöldmezős beruházásokat és a városi barnamezős beruházásokat, rehabilitációkat támogatja, tehát hogy ebbe nagyon hasonló a véleményünk szerintem. Akkor hagyj említsem meg a vegyi anyag használatot. Szerintem ebbe a fővárosnak saját hatáskörbe jelentősen előre kéne lépnie. Csatlakozhatnátok a Vegyi Anyagmentes Városok Szövetségéhez, Párizs és Koppenhága már ott van. Gondolok itt most a glifozát használatra, és gondolok most a különböző szúnyogírtási, szúnyoggyérítési módszerekre. Részletkérdésnek tűnik, de nem az. Ha az elmúlt 30 évvel a beporzóink, a rovarok 75%-a eltűnt. Emiatt a madarak egyed és fajszáma 40-60%-kal csökkent. 99% az ártalmatlan és egyébként nagyon hasznos mindenféle rovar a kémiai szúnyogírtásnál, tönkretesszük ezzel az ökoszisztémát. A BKV-nak egy csomó olyan területe van, és itt most villamosok, buszok közlekedési sávjaira gondolok, ahol nem glifozátot kellene használni, ahol nem vegyszereket kéne használni, hanem mechanikus módszereket, gőzt is, egy csomó olyan alternatívát, ami nem ilyen káros. Tudom, hogy kísérleteztek ezzel, ez kevés, fel kell gyorsítani ezt a folyamatot, és rendszer szinten kell használni ezt. Nagyon sok terület lenne, de most én megadnám a szót újra, és még egy dologra reagálnék később. Köszönöm. Ez bizonyos szempontból ez a legszerteágazóbb, meg a városüzemeltetéssel a legközvetlenebb kapcsolatban álló téma. Tehát itt van a legtöbb olyan dolog, amit a főváros tenni tud. És egy kicsit ugye a vége felé lehet, hogy önállóan megérne egy beszélgetést ez a téma. Illetve nyilván az összes megérne egy külön beszélgetést. Klímastratégia. Ugye a fővárosi önkormányzat elfogadott egy klímastratégiát, amiben egyébként 2050-re mondta klímasemlegességet, 2030-ra 40%-os csökkentést, viszont bekerültünk egy olyan klímasemleges 100 város programba, ami ennél ambiciózusabb célokat feltételez, de nem tudjuk, hogy ezzel mennyi pénz jár. És köztünk szólva, lehet, hogy ebből a programból egy ilyen tipikus, ilyen EU-blabla dolog lesz, hogy akkor egy ilyen politikai termék, de van reális esély, hogy ehhez komoly forrásokat tegyen be a bizottság. Az azért fontos, mert igazából az egész klíma átmenetnek brutális beruházási költsége van. Egyébként ezek megtérülő beruházások, tehát meg hát tulajdonképpen az életünk, meg a jövőnk a tét, tehát ehhez képest persze ezek fillérek, és nagyon fontos, hogy ezek megtérülő beruházások pénzügyi szempontból is, de hogy igazából ebben a programban mi nagyon hiszünk, és nagyon-nagyon komoly városdiplomáciai lobby van annak érdekében, hogy emögött legyen pénz is. Egyelőre jól veszük az akadályt, mert az első olyan szűkebb körű 25 fős pályázat, ami 25 európai város beküldetett, abba bekerültünk pont egy olyan a lakossági energia és klímaberuházásokat, ami a legfontosabb terület Budapesten, azokat támogató irodának a létrehozásával, és tárgyalunk banki partnerekkel, illetve szeretnénk kamatmentes finanszírozás is mellé tenni, mert igazából Budapesten a klíma kibocsátás csökkentés szempontjából a legfontosabb terület az a lakossági energia igénynek a csökkentése. Közlekedés kapcsán az a helyzet, hogy vannak bizonyos dolgok, amiket azért nem tudom meglépni, mert nincsen rá jogszabályi lehetőségünk. Ilyen a dugódíj. Most függetlenül attól, hogy én a dugódíj ügyében én elbizonytalanodtam. A programomban szerepelt a dugódíj, de megnéztünk egy csomó példát, és az a helyzet, hogy egy jó példa van, ez a stockholmi, én azt ismertem, és van egy csomó példa, ami meg rossz. Tehát nem csökkent a forgalom, és valójában növelte a bizonyos társadalmi egyenlőtlenségeket növelt, de abban annyitnak igaza van, hogy ne keverjük össze a célokat és az eszközöket. Azért
azért a parkolási díjak megemelése az például egy elég hatékony eszköz a forgalom csillapítására. Ráadásul ugye az én anyukámat szídják, amikor ez megtörténik, a pénz a kerületeknél van, de hát szegény anyukám az egy áldott lélek. A budapesti levegő minőség szempontjából ráadásul egyébként azt gondolom, egy picit nagyon van jelentősége, mert az a néhány nagyon-nagyon rossz minőségű gépjárműnek nagyon nagy a terhe a levegőminőség szempontjából. Tehát itt az autóforgalom néhány százalékának a korlátozásával nagyon nagy erőlépést lehet tenni. Még egyszer mondom, ha lehetne, megcsinálnánk, csak egyszerűen kiderült az, hogy nem tudunk ilyen típusú rendeletet hozni, és nincs kormányzati szándék, hogy ezt meglépjük. De igazából ugye Budapesten... De mégiscsak meg lett ígérve, akkor úgy lett megígérve, hogy azt nem mérték fel előtte, hogy nem lehet erre rendeletet alkotni. Hát ezek nem ilyen fekete-fehér dolgok, és akkor úgy olvastuk a jogszabályokat, hogy ez lehet. De amikor elkezdünk erről beszélgetni, akkor kiderül, hogy azért ez nem olyan egyértelmű. De hogy a levegőminőség szempontjából ráadásul nem is ez a fő kérdés, mert a legnagyobb kérdés Budapesten két ok miatt rossz a levegő. Egyrészt az, hogy hiányzik egy ilyen védő erdőgyűrű Budapest környékén, és egyszerűen befújja a szél a szállóport, ami viszi tovább hordozza magával ezeket a káros anyagokat egyfelől. Mi most egy elég brutális erdősítésben vagyunk, ami 30 év múlva majd hoz eredményeket, csak úgy ezeket a fákat most kell ültetni, hogy akkor ezek legyenek. Ebben tényleg egyébként komoly erőlépéseket tettünk, de ez nem oldja meg rövid távon a problémát. Ezt. A másik probléma pedig az, hogy még Budapesten belül is nagyon-nagyon sok háztartás használ, tehát gyakorlatilag szilárd tüzelést, ami azt jelenti, hogy a mindent is elégeti. Itt is az van, hogy néhány háztartás okoz nagyon nagy bajt, és ha ők kapnának célzott segítséget, akkor nagyon jelentős eredményeket lehetne elérni. Egy ilyen programon dolgozunk, ami megpróbálná valahogy egy ilyen célzott szociális, ugye minden összefügg, ebből is látszik, támogatást adni ezeknek a háztartásoknak. Szeretném mondani, hogy mi a főkert legalábbis nem használ ilyen káros gyomírtó vegyszereket. A kerületek lehet, hogy használnak, és azt nem tudom, hogy a BKV a saját területén használ ilyet, de szerintem nem. De ez egy tök jó kérdés, lehet, hogy rosszul tudom. A főkert biztosan nem használ, a fővárosi tulajdonú közterületeken és az általa kezelt parkokban és játszóterekben nem használ ilyen vegyszert. Szerintem az nagyon nagy előrelépés volt, amikor a főkert elkezdett ezzel kísérletezni, és a főkert szépen haladt is a feladattal. Minden más intézmény, ha jól tudom, használ ilyen vegyszereket. Apró kísérletek vannak, néha meg is hívnak minket konzultálni, de hogy több ilyen terület van, ami belőle kell lépni. Hagyj reagáljak még az előzőre. Köztünk ez 4 éve vita. Rendben, 3 perc van. Én a politikai szándék erősségét és a mögé épített politikai koalíció erősségét kérdőjeleztem meg. Jogi megoldásokat, ahogy egyébként a fővárosi önkormányzat munkatársaival, a jogi osztály munkatársaival is elég sokat beszélgettünk és vitatkoztunk, lehetne találni. Nagyon-nagyon sok része van a közlekedéssel kapcsolatos levegőtisztasági problémának. Nekem nem elég válasz ez. Köszönöm. Igen, erről már beszélgettünk más körben is, és ezt tudom, és nem is dőlünk hátra, tehát ezt tegyük olyanban, hogy akkor szóval ezen kétségtelen kell dolgoznunk. Az biztos, hogy olyan, hogy a főváros elrendel, hogy nem lehet bemenni, nem tudom milyen kibocsátás autól ezen az utcán, ez nem nagyon tud lenni ilyen. De lehet, hogy más eszközöket lehetne alkalmazni. Viszont amit szeretnék elmondani, mert erre tényleg büszke vagyok. Az elmúlt 30 év legnagyobb jármű csereprogramját hajtottuk végre az elmúlt években Budapesten, aminek az eredménye egyébként az, hogy a Budapesten közlekedő egyébként ugye gyakorlatilag csak dízel buszok vannak, illetve elektromos buszok, de hogy a Budapesten közlekedő buszok állatilag életkorát majdnem a felére csökkentettük, és ma már alig van a buszflottánkban olyan, ami nem Euró 6-os. És lecseréljük a teljes trolli flotta hálózatot, és az elmúlt 30 év legnagyobb villamos járműcsere programját is megcsináljuk. Ezek
ugye ezek a mi szolgáltatóink, vagy az általunk megrendelő szolgáltatások, mert van külső buszos operátor is, aki új buszokkal dolgozik. Ez sajnos, mivel sokan azt gondolják, hogy a BKV a legnagyobb szennyező a városban, valójában kimutathatatlan a közösségi közlekedésnek a része mondjuk a levegő szennyezés szempontjából, de ez még tovább csökken azzal, hogy ezt a programot végigvittük. És ami a távfűtést illetve a távfűtés kapcsán van egy teljesen jogos vita, hogy a zöldek egyébként teljesen helyesen nem szeretik ezeket a nagy centralizált rendszereket, de ugye ez egy adottság, tehát hogy igazából szerintem azon kéne gondolkodnunk, hogy ha már van egy nagy távhőrendszerünk, akkor az hogyan tud zöldebb lenni. És ebben van két dolog van, ami tudja a gáz felhasználását csökkenteni a fővárosi távhőrendszernek. Az egyikben megint nem azt mondom, hogy vita van, csak ez is egy dilemma, ez a szemétégetés. Ugye a szemétégetésről azt kell tudni, hogy mindig van kommunális hulladék. Magyarországon egyébként a kommunális hulladék 80%-át elássák a földbe. Ugye az Európai Unióban ez 10% lehetne, és Magyarország iszonyatosan el van ettől le van szakadva. Budapesten ez az arány egyébként csak 60%. A 40%-ot viszont elégetik egy olyan a létező legkorszerűbb technológiával, aminek a saját kibocsátása az kicsi. Ezzel együtt is nyilván a szemét mennyiséget csökkenteni kell, és az újrahasznosítást növelni, de azért szerintem egy fokkal jobb, hogy az a kommunális szemét, ami megtermelődik, azt elégetjük egy ilyen korszerű technológiával, és egyébként brutális mennyiségű energiát termel. Mi ráadásul ugye összevontuk a fővárosi cégeket, és a szemétégető, budapesti szemétégető, Magyarország egyedüli szemétégetője, Nyugat-Európában rengeteg ilyen van, és nagyon hasznosak, igen, abba hagyom. Ott egy új energetikai fókuszú menedzsment van, és majdnem 30%-kal több áramot és távhőt termel, tehát azért ez elképesztő mennyiségű gáz megspórolását jelenti. Szerintem kell még egy ilyet építeni Budapest környékén, mert még egyszer mondom, ez a szemét van, egy része le is van rakva puszta zámorba, és évszázadokig ott lesz a föld alatt. Ennél egy fokkal jobb szerintem, ha elégetjük, és lehet, hogy Jancsi ezzel nem ért egyet, de akkor ez egy valid vita. Ezt már nem mi fogjuk csinálni, hanem a MOL-lal közös cégünk, hiszen a személy hulladékgazdálkodás 35 évre átkerült a MOL-hoz, amiben szintén nyilván egy Greenpeace-nek más az attitűdje, mint egy fővárosnak egy ilyen céggel való partnerséghez, de szerintem ebben van ráció. És a másik az, hogy Budapesten jelenleg 40 helyen van geotermikus energia feltárási kutatás, és nagyon várjuk már, hogy a minisztérium végre megadja az engedélyeket ezeket a próbaforrásokhoz. Ha ezek meg lesznek, akkor nagyon komoly szakmai tudással rendelkező, jellemzően egyébként izlandi és norvég cégeknek vannak olyan projektjei, amikkel el tudjuk érni azt, hogy belátható időn belül a fővárosi távhőnek egy nagyon jelentős részét geotermikus energiával vigyük. De itt olyan a szabályozási környezet, meg ez egy olyan iparág, hogy ez egy nagyon-nagyon sok szaktudást igénylő dolog, és óriási kockázat van benne, mert ezek nagyon drága dolgok, és éppen ezért az az üzleti modell, hogy ha valaki kap egy ilyen koncesziós engedélyt, talál energiát, és azt be tudja táplálni a távhőrendszerünkbe. De a lényeg az, hogy mi ilyen cégekkel partnerségben vagyunk, és várjuk azt, hogy megkapják a fúrási engedélyt, és akkor nagyon rövid időn belül nagyon nagy mértékben tudjuk geotermikussá tenni a budapesti távhőellátást, de még mindig 50% gázzal számolunk az elkövetkező 5 évben, és most én szívesen mondanám azt, hogy akkor ez nem lesz, de megcsapni meg nem akarom magunkat, de az is már egyébként egy óriási előrelépés lenne, hogyha 50%-ra tudjuk csökkenteni a gáz részarányát a távhőellátásban. Bocsánat. Sajnos hallgatnánk még, mert itt érzem, hogy lenne vita, de az időnk végére értünk, és még a közönséget is szeretnénk meghallgatni. Ha valakiben szorult kérdés, néhány percünk maradt arra, hogy azokat föltegyék. Nem budapestiként kérdezném, végighallgattam itt a pesti problémákat, hogy Hódmezővásárhelyi polgármesternek a Lázár János azt mondta, hogy ne is induljon el, mert akkor a város nem kap semmilyen támogatást. És hogy ilyen politikai beszólásokra a hasonszörű polgármesterek
miért nem reagálnak. Tehát itt én nekem, hogy itt most szó volt arról, hogy hát ha nagyon politikusan foglalkozik Budapest a dolgokkal, az nem annyira jó, meg hát van épp elég probléma, de azért szerintem ezekre a dolgokra igenis válaszolni kéne, mert hát mindannyian itt a hazugságokban szenvedünk, meg az ilyen dolgokban. Végig erről ment most már az utóbbi választás, az utóbbi 3-4 választás, hogy a lakosságot beijesztik vidéken, hogy akkor, hogyha ellenzékit választotok, akkor nem lesz pénz. Tehát ezzel a kérdéssel is kellene foglalkozni szerintem. Köszönjük szépen, és akkor még begyűjtünk kérdéseket, hogyha van, hogy egyszerre lehessen megválaszolni. Szép napot, én Erdőhegyi Márta vagyok, és azért azt szeretném megkérdezni, hogy mi újság a Budapest Peremén Rehabilitációs Otthonnal. Mert ugye ez a projekt viszont az összes területet érinti, aki most itt jelen van, mert hajléktalan és szenvedélybeteg embereknek nyújtana rehabilitációs lehetőséget, akik mondjuk állami gondozásból kikerülő fiatalok, vagy kilakoltatott családok gyerekekkel, hogy ne szakadjanak szét és hajléktalanságba kerüljenek és állami gondozásba, és egyéb rászoruló embereknek segítene lakhatásban, illetve szemléletformáló központ is lenne, ahol állatszeretetre, illetve növényekkel és a földdel való szimbiózisban való együttélésre lehetne tanítani az embereket. És ugye ez az ötlet nyert még az első Budapest részvételi költségvetés pályázaton 250 millió forintot, és szeretném megkérdezni, hogy ez most hol tart, mert nem tudok róla. Én küldtem be az ötletet többek közt másokkal is, és azt gondolom, hogy ez a hely, amit beküldtem ötletet, illetve azóta is próbálok ezért tenni, nagyon sok embernek, illetve a földünknek is segítene abban, hogy fenntarthatóbban tudjunk élni, mert megújuló energiaforrásokat kellene használnunk, és tenni azért, hogy egymás életét megbecsülve tudjunk élni. Köszönjük szépen. Köszönöm. Egyéb kérdés még van? Még egy utolsó. Röviden. Üdvözlöm, polgármester úr. Hát én nem vagyok közvetlen idevaló, tehát nem pesti vagyok, hanem Hajdú-Bihar megyéből, Debrecenmáról jöttem. Egy civil szervezetet képviselek, és igazából az itteni roma közösséggel kapcsolatban csak annyit szeretnénk megjegyezni és kérni, hogy, és elsőnek is megköszönni, hogy a Setét Jenőt posztumusz-díjra emelték, hogy ezt tovább gondolva a roma közösségek előtt példaértékként állítani, közösségi házat vagy teret elnevezni róla, továbbvinni ezt a nemes gesztust a főpolgármester részéről. Köszönöm. Köszönjük szépen. Az első kérdésre igazából én most öntől hallottam ezt a mondatot, úgyhogy nekem elkerült a figyelmemet, de egy időben én elég sok erőfeszítést tettem arra, hogy a 2019-es választás után megválasztott nem kormánypárti városvezetőknek valami fajta ilyen szövetségi rendszerét létrehozzam. Nem voltam ebben nagyon sikeres, ezt megmondom őszintén. De én azt gondolom, hogy ha ez így elhangzott, amit most ön mond, akkor ez felháborító, és én biztosan meg fogok szólalni ezzel kapcsolatosan. Elnézést, hagyjuk végig mondani a főpolgármestert, és esetleg majd, amikor befejeződik a kerekasztal, akkor. Most megmondom őszintén, nem emlékszem pontosan a Budapest Peremén programnak a végrehajtásával kapcsolatosan, de úgy emlékszem, hogy voltak, de te szoktad nézni a fővárosi közgyűléseket. Én akkor próbálok így valahogy máshol lenni lélekben, nem mindegy. De én úgy emlékszem, hogy volt közgyűlés előtt, és voltak már bizonyos ilyen végrehajtási irányba szóló döntések, de ha őszintén akarok lenni, akkor nem biztos, hogy pontosan emlékszem erre. Ezzel elnézést kérek, de talán annyit tudok ígérni, hogy utána nézek, és akkor levélben tájékoztatjuk, hogy ez hol tart. Setét Jenő, az a beszélgetés szerintem nem olyan régen volt, hogy te fogalmaztál. Azt hiszem, az Én arra emlékszem, hogy pont a halála előtt volt
nem sokkal. És hát nekem az volt az utolsó beszélgetésem vele. És szóval szerintem óriási veszteség. Én iszonyatosan lecseszett ezen a fórumon, tehát mi nem voltunk barátok, de én iszonyatosan tiszteltem őt, és én nagyon megrázott a halála, és nagyon sokakat és engem is foglalkoztat az, hogy hogyan lehetne az ő szellemiségét méltó módon továbbvinni. Úgyhogy köszönöm az elképzelést. Ő nagyon sokat küzdött azért, hogy a Puci Béla tér legyen Budapesten, és végül is ennek is találtunk egy jó, azt gondolom, egy jó formáját, hiszen a nyugati tér egy részét, ahol ő egyébként, és ez mindannyiunk közös szégyene, hogy az élet egy részét ott kéregetéssel ott töltötte. Ezt ő nagyon-nagyon fontosnak érezte, és ő avatta föl a Puci Béla teret. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy lesz Sötét-Jenő tér Budapesten. Köszönöm szépen a kérdést és a válaszokat is, önöknek meg a megtisztelő figyelmet, panelistáinknak, Kovács Verának, Mező Jánosnak, Merényi Miklósnak, Herford Mariettának és Karácsony Gergelynek, hogy itt volt velünk, és beszélgethettünk ezekről a témákról. Remélem, hogy úgy mennek haza, hogy van egy rálátásuk arra, hogy 2023-ban Budapest hogy néz ki a civilek perspektívájából. Még egyszer köszönjük, hogy ilyen kitartóan itt voltak velünk. Minden jót kívánunk! Köszönjük, és akkor csak annyit szeretnék én is mondani, hogy köszönjük mindenkinek, aki itt volt, és 10-kor folytatódik holnap a Közös hatalmunk konferencia. A társadalmi képzeletről fogunk beszélni, arról, hogy milyen a feminista és antirasszista kormányzás, és arról, hogy hogyan lehet a legtöbbet kihozni az önkormányzásból egy ellenséges államban. Úgyhogy 10-kor folytatjuk itt holnap. Sziasztok!